azt ezt be tudom ezt kiválasztani. Mi van? Override pock. Cryo ammo pock. Destroy. Nem akarom destroyolni. Research. Ezekkel mi azt csinálják? Semmit nincs az a titán. Ó. Ez valami... És akkor ezzel mit csinálok? A rotate? Nem. Intuitive Recon Chest 3. Ez nincsen titán. Soft Cheating. Omnigil Canister. Jó, ilyen baromság nem kell. De ezeket hogy fejlesztem? Vagy mi a fenét tudok itt csinálni vele semmit? Vagy a Research Terminalnál kell, vagy hol? Mint egy csomó akármim, de jó. És ezt hogy a rákba használom? Pathfinder, ez is van cuccom. Resource, minerals. Erre rá kéne jönni, hogy működik. Éppen mi van itt a shotgun mods, nem érdekel. Nem használok shotit. Ja, közben ez is itt megnyílt, jaj. Engineering. Na jó. Most hova tartottam? Itt voltunk, aha. Ó, te ki vagy? Pathfinder Rider. Goodbye. Jal said he worked for the Moshai? Not I, but many of the team that was sent to the monolith are her students. If we can't save her people, I don't think I could ever face her again. We'll find a way to help them, Kiran. I promise. Tell me more about the stasis that's taken out your team. We don't know what started it, and it's the first time any of us have heard of something like this happening. The team sent out there studied monoliths before. At least half of them worked with Moshai Sether. They were just doing their job when the stasis hit. Now it's like they're frozen in time. Nothing will wake them. Stimulants, loud noises. They show no reaction to sensation or pain. I should get going. Be careful. Okay. Communication terminal. Jó. Ajtó. Ezzel már beszéltem. Szerintem ezzel már beszéltem a Louis Anshennel. What now? De kedves vagy, pá. I won't bother you further. Very well. Watch out for plants while you're out there. Vicious things. Azt ott néztem. Na szóval nézzük csak. Hol a rákban vagyok. Tempest.
Vissza kell menjek a hajómra, vajon? Itt mi volt? Search on hull. Collect plant samples. Mineral. Plant samples. Itt van valami érdekes. Helping cover scientist. Aha. De miért akar érhetek, hogy erre megyek? Nem akarok. Indicates the step in the tracket quest that is located somewhere off planet. Jó, oda fast travelek. Na. És most ez miért jó? Nem, nézzük meg, lefelé visszajövök. Ja. Leaving Avaril. Bridge is yours, Pathfinder. Hello. Nézgessé, Suvi. Suvinger. Arra elkér kellett ide visszajöjjek. Na, szimplán hülye a játék, jó? Semmi. Hello? What can I do for you? Szia. I'll let you concentrate. You know where I'll be. De megmentjük azokat a scientisteket, azt cső. Hello, Tibi. Wee. Tök jól néz ki. Ja, ezt láttuk onnan a bolygójukról, Havarról, de jó. Tök jó. Na jó, visszaszállok, és megmentjük őket. Jó. Vajon ez mikor lesz a modom? Soha. Mi? Jaj, a hajón tudom, mit akartam megnézni. Na mindegy. Most már nem megyek vissza. Entering atmosphere. LZ in sight. Én hogy a fenébe lehet fejleszteni az armort? Nem, én majd csak rájövök valahogy. Na. Menjünk már. Ennyi. Azon hülyeség, hogy ide mutat. Na mindegy. Akkor sem arra megyek, hanem ide. Ezt nem lett... Ott miért lett fel? Mi? Ja jó, de nem az... Mi ez a felkiáltó? Resilvír. He. Tök jó az a dzsungel. Love Research Station. Tök az a sok jelölés, csak aminek közöm sincs, melyiket követem. Egyenesen akarok elmérni erre. Szóval arra. Ugye? Forduljunk már erre. Az az irány, amerre akarok menni, így. Hát kb.
Itt döglöttem meg egy jó párszor meg. Aha, aha. Jó irányba megyek. Aha, ez valami. Hozzuk jövasot? Na, na, na. Ezt haladnám. Jó sok lőszerszorom van. Akart, király. Volt valahol egy kis lőszerszer. Á, ott. Let's do this! Hey. Na, na, na. Hey. Basszus. Nem túl hatékony ez a fegyver. Ez a baj, hogy több is a jó, ami nálam van. Mi eleve ilyen kir... Alig van lőszerem. Jaj, tetszik el a fejed, jó. Itt a legjobb helyen vagy az amzuzát. Nincsen lőszerszerűen, volleyball mással. Áó. Halljatok meg, ne, csak ne én. Ah, basszus. Franc. Jó, ez a rész csak kicsit halálos. Most ide. Csak jól először szart szerezni. Anélkül, hogy megdögölnék. Ó. Gyerünk, rakj! Gyere csak ide, mutat akar. Nézd be! Háromszög! Háromszög! Á, menekülés. Bakker. Basszus, hülye gyezget. Pont nem azt akarom lenni, de mindegy. Toljuk oda azt. Az itt a tossz. Ezt csináltál, amivel, ha? Á, bakker, honnan lőttök? Basszus, mindig izét lövöm. Á, bakker. Ah, láthatatlanná vált, de menő. Na jó, elintézi. Kis szkennelés. Bújj már el, te hülye. Hülye, bújj már el. Ott futik egy. Oké. Tud élni meg ott valamelyik.
Yeah. Azaz lőjetek. Azon nyeltet egy sniperes. Basszus. Tuti azt szedett le az előbb is. Meghalnál, köszi. Elvileg meg vagyunk. Fú. Szabotőrök. Search on hover, take the Milky Way hops back to the vortex. Az mi? The Creeper. Megszkenneljük őket. De cuki. Kikér egy kis Creepert. De ez csak így leszúrod és ennyi. Miért tudok ilyen földbeszúrás, de... Central Wild. Vajon be tudunk jutni ebbe az épületszerű bigyóba, vagy sem? Amileg gőzöm sincs, hogy merre vagyok arccal. Még jó, hogy erre akarok menni, de jó. Akkor az az irány. Ja. Konténer. Állj meg. Kis ISO, welding, elektróda. Basszak fel ezen, de minek? Ott egy bigyó. Automated protocols activated. Deploying forward station. Jaj, szentjezget ez a víz. Jó van. Ott is lesz... ott lesz élet is. Megnyolcszik a viabigy. Hihi. Jó, csak ide. Töltődjünk felfele. Jó. És azon gondolkozom, más fegyverrel kéne menni. De mivel? Az a baj, hogy ez sem jobb. Még most ezzel vagyok. 52 damage. Zalkin 2, csak az ilyen ratata az nem jó. 38, mínusz 14. Atszurari. Mindig kicsit az Avengerrel. Se jó amúgy. Kéne egy jobb fegyver ezeknél. Itt volt valami datapad.
Szóval... Hol a rákba vagyok? Ja, itt. Ide akarok menni. Az merre van az erre? Az ott mi? Azok ott gonoszok. Hehehe. Igen. Mi az az? Valamiért sikerül. Ja, persze. Jó, megdöglök. Oké. Paf. És így nyomom, hogy load game. Úristen. Manuális save. Várj, az autósave, amit utána elmentegette. Akkor mindegy. Heresume. És mégis menjek a bogyós fegyverrel. Nem tudom. Nem akarok meghalni. Minerál. Coce. Magnézium, szilikon, titán. Nem jó irányba megyek. Isten, ez a sok kijelölés, de zavaró. Akkor erre. Igen. Ez baj, rohadt erősek. Közben vannak ilyen kutyamacskáik. Meg szarrá lőnek. Jól köszönöm. Az még él. Hajj már meg. Köszi. Jó, megyünk a bogyósra, az mindig jobb a bogyós. Mi van? Az mit volt? Mi? Ki? Hol? Mi? Hol? Az a nyert le. De hont szed le hát? Nem is látom. Szemétség szól. Ja, itt. Jó. Jaj. Kéne egy sniper fegyver nekem. Konténer. Ezt nem lehet kinyitni. Weird glowing mushrooms. My day's complete. Let's be careful around the native flora. Okay, everyone? If you get any fungal slime on your skin, I suggest you wash it off immediately. Jó. Nem gombázunk be. Még pont megkívántam ezt a gombát itt. Ezt oda kell bemenni. Ja. Jó kis monolit. Jó, azt a gombát már amúgy bebigyuszoltam. Zopsz, basszus, Jézus. Rossz vagy. Mulli fillér. Mulli fillér.
Van ilyen védőpajzs. De jó. Na, halnál, kaszi. Olyan sok lőszerszorom maradt. Van egy assemble. Miért nem tettem? Ez a kis élet. Lőszerszar jönne most jól. Jaj, ezt. Valami mást? Mit szkenneljek? Hogy is volt ez az izé? Ez az. Jó, megvan. Override pack. Shield capacitors. Ezt a gombát már néztem, akkor fönt. Na, lehet. Miért ide? Mit szkenneljek itt, he? Azt. Nikkel. Ezért printjogtál nikkelér. Mi van itt? Mi ez? Kavics. Unicellular fungi. Such an asteroid. Fungus? Fungus. És ez most miért jötteltem itt egy gombát? Egy taplót. És erre mi a szözbánat van? Ez nem tetszik. Ott is lesz valami pedig. Ez mi ez? Él. Agyi aktivitás alacsony. Heart rate below normal, steady. Body temperature normal. Ja, ez itt le van. Ó, bakker. Státusban van. Ja. Found them. The researchers caught in the stasis field. Exactly where Kieran said they would be. Szegényke. Itt van valami. Zébédot a pocket. És ezzel mit csináljak? Na, de miért itt zizeg? Azt mindjárt megnyomom, de mi van? Itt ezt az interfészt. Oh no. Kedvencem. Kérdőjel. Az a legjobb. Van az még egy kérdőjel. Szerintem még találnom kéne ilyen jelbigyót. Ja, kell még ilyen glif.
Liffecske. Nem tudjuk kiszabadítani. Miért itt zizegek, nem értem. Na. Ez mi? Megvan. That should complete the glyphs, Pathfinder. Oké, akkor meg tudjuk csinálni ezt a cuccost. Remélem. Még valamit szkennelni kell. Most már nem kérdőjel, oké. Itt van egy olyan bigyula. Az jó, nem? Ott nem lehet ugyanolyan bigyula, L betű bigyula, A betű, nem? Ez lehet. Egy ilyen akármi szemgolyó. Jó. Szemgolyó, L betű, A betű. Az lehet. Szemgolyó, L betű, A, ilyen akármi. Ja. Szemgolyó nem, L betű nem, A betű. Jó. Szemgolyó nem, L betű, lehet. Ja nem. Miért van L betű? A betű. Ilyen háromszög bigyú izé. Szemgolyó. L betű. A betű. Basszus, egyik se lehet itt. Jött meg nem is jó, várjál. L betű. Jó, és akkor ide. Szemgolyó. Ja. L betű, A betű. Olyan bigyó. Szemgolyó. Nem. L betű. Ja. Szemgolyó. Elvileg jó. Akkor mégsem. Ja de. Csak X-et kell nyomni, hál' Isten. Reading off the monitors and... Scat! Scatting stars! What? Who are you? How did... Rider vagyok. Pathfinder Rider with the Andromeda Initiative. I'm from another galaxy. Take a moment. Find your bearings. More aliens? Out of nowhere? And Jao? Do none of you remember getting frozen? Frozen? I don't understand. We were just working on the monolith and then... And then you appeared. You should return to Palev. Kieran will want to speak to you. Maybe you're right. Oh, I feel a head splitter coming on. We should make sure they return to the station. Who knows what lingering effects they might suffer from. Jó, visszamegyünk Kirian Dalshoz. Jó. Nem szkenneltem még itt be. This Sam of yours, in your head, how is it allowing you to interface with the Remnant? Sam helps with analysis and translation, among other things. It's complicated. Amúgy itt mit diszkózik a vektorka? Jó van. Ez a vortex, már nem tudom mi. Mindegy, de oda kell menni. Vissza kell menni ide, aha. Ennek ilyen sok szintje van ennek az épületnek. Jézus Mária. Jó. Memory trigger. Van trigger itt. Ezt viszont össze kell szedni. Collect plant samples. Az is érdekes. Az mi? Ezt lehet kiszedni, ez zavar ez a sok jel. Meggárgyulok. Úgy. Ez egyszerre kijelölik, aha. Akkor elmegyek erre. Na, engedjél el, akkor nem. Szóval itt lehet majd följebb menni. Mondjuk egy bazin nagy épület ez. Ja. Most még vissza kell ide jönni egy jó párszor. Így. Ugye ez nem kell, jó.
Azért óvatosan, mert bármi megelt minket. Főleg egy drall. Jöttem, ebbe vagy jó, akkor csak simán megöllek. Pathfinder, my sensors read an Andromeda plant sample nearby. Mi? Ez nem szemgolyó. Isten, csak nem egy író. Ez most mi ez? Ne, legyél meg. De még van itt egy perc. Halljatok már meg. Piros pötty van, de jó. Adtak ez a hang. Itt mennyien vannak? Érdekes harcolnak, de nem fogy az életerejük. Észrevettek. Amúgy téged már beízéltelek? Pusztulj. Jókban vannak. Solar heater. Mondjuk itt lehetne egy ilyen bigyókánk. Valahol erre. Platinum. A pokol ez a hely. Tök jó. If those floaty remnant bots try to push us off the edge, I'll be mad. Stay alert. We don't know what's down there. We've scanned this area. These structures go deep below the ground. Oda tudjuk, aha. Activating automated forward station deployment. Szuper. Max lőszer meg minden jó. Meg viability. Ja, pokol van erre, amúgy hol vagyok? Aha. A memory triggert kéne megszerezni. De most itt nem akarok lemenni. A franc. Honnan lőnek? Mi? Milyen jó pokol az. Ahhoz a nyert föl. Megölted? Még nem. Szerver. Itt van prüncsök egy valahol. Jó életben van. Ja, itt. Minden éve. Meghúrt. És nem akarom az lőszert,
emelőszert? Smucig. Nem áll még egy prüntjök, hol van? Alattunk mi? Nem megyek. Itt van a prüntjögést. Prünty. Ott van lent a hal. Hehehe. Jó, túszkál valami. De jó. Ez belőnek rám. Mi ez? What is this? Semris olyat mert szóltam be. Hogy ez honnan lő? Nem akarok lemenni. Jó, akkor lemegyek. Ó, basszas nincs. Miért van itt ilyen konzol? Akkor már nyomjuk meg. Érdekes. Akkor már lejövök. Mérgező víz? Nem. Van valami bigyula. Az nem tudom mire jó, de biztos. Na gyere! Úgy ne gyere! Az oda beesett, nagyon jó. This must be the crash site Avela mentioned. És mi zönt le ide? Akkor körbenézünk. Search for member triggers, ja. De jól arányban vagyok amúgy. Ott. Ó, még mennyi ilyen bigyula van. Hostiles ahead! Szuperem. Ó, mi kell? De jó. Még lesznek egy páran.
Csak itt van lesz nagyon gond is, aha. Ez a rókár. Hogy öldösök egymást? Ups, észrevettek. Az meghalt, és én is mindjárt meghalok. Find cover. Rider rókár, jó, rúgott is meg. Oda jó. Szóval majdnem meghalt. Az meghalt, jó. Ups. Majdnem meg. Ó, bakker. Ne. Basszus kulcs, az ami ott fönt. És kevés hozzá előszerem is, jó hely. Meg az életem is. Volt az először szoros hely? Mi nem tudunk úszni amúgy? De béna. Élet. Jó. Itt van konténer. Te hülye, csinálsz. Ancient Hungarian ship. Jó. Jó, mi már jók leszünk. Bakker. Hello, Dingy Baba. Hát ő szivatja kicsit. Jó. Annyira nem rossz. Hát hello. Jó. Ez egy ilyen nagy, bazi nagy állat itt. És miért nem látom? Elbújt? Nem sperrehenzihálom. Megyek megdögleni. Hol az a cuki lény? A kis kutyám, hol van? De ugye nyakunkba fog ugrani, hogy agam. Bakker. Ne. Júj. Ne. Úgy megbokádik is. Ennyi. Fajna. Nézd a szívesok között. Haj. Jó, meghalt, hál' Isten. Még nincs sok lőszer szarunk. Istenem, de nyomni nem bír felmenni. Most életet nem vesztettem, hál' Isten. És lőszerszar jöhetne itt megint. Ez a vége itt ennek. Ó, nikkel. Ó, lőszerszar, de jó. Ez az. Így. Ott, mint a mászott volna valami. Aha. Kis creeperek.
Azt kapta. Jó, az is meghalt. Még van valami hordja. Szuper. Na, tök jó fegyvere van. Nekem is lehetne egy olyan. Ajtó. Nem tudom, miért jöttem ide amúgy. Van erre vajon bármi? Kis gomba. Ó, platina. Akkor nincs arra semmi érdekes, mi? Ja. Megszerezzük azt a memory triggert, utána visszamegyek ide. De itt is... itt meg lehet tovább menni. Ezt is meg kéne szerezni ott. Ja, honnan jöttem? Ja, innen. Hasonló fut akármi. Na, jöjjünk ki ebből a lyukból. Víz alatt is fut. Nem valami bigyó, ja nem. Nem tetszik ez a hang. Úgyhogy jutok ki innen. Honnan jöttem? Merre megyek? Ó, az sok piros vagy nem tetszik. Van valami drall. Áú. Az anyád. Bakker. Tudtam, hogy lesz még ilyen. Tudtam. Vagy békén? Ó, kettő is, de jó. Mintha egy nem menne elég, szuper. Jó, egy meghalt, de jó. Takarodj innen. Hagyj békén! Segítség! Ezt szarakat sem bírom megölni, de
Maradt 16 lőszerem, de jó. Na, megérte megölni. Think that's it. Good work. Fantasztik. Ki akarok jutni innen? Na, jól vagyok, mint a befőtt. Itt van valami piros lees. Lőszerszár. Itt volt valami, nem? Mit halusztam az előbb? Pedig itt mint lett volna valami élet. És miért nem látom? Vakegér vagyok? Na jó. Én nem tudom, mit láttam. Akkor halucináltam. Ma nem dolgoztam, nem dolgozok minden egyes nap. Na jó, húzzunk innen, elegem van ebből a helyből. Ki akarok jutni ebből a lyukból? Honnan jöttem be? Valahogy föl lehetett mászni, azt hiszem. Lehet, hogy pont ott. Mi az, hogy nem mehetek ki? Nem maradok itt örökre? Jaj, de itt a kis nomád utánpótlás. Jó, simi. Na, húzzunk innen kifele. Ánika. Nem kell beszkennelni? Nem. Honnan jöttem? Na, jó helyen vagyok. Central Wise. Nem tudom. Állj meg. Szóval. Ide akarok menni. Van valami kis lik, és akkor itt be lehet menni. Szóval majd valahogy át lehet itt jutni majd valahogy. Na jó, majd rájövünk. Itt is lesz valami épület. Meg itt is valami. A memory triggeremet akarom hátam mögött, akkor arra. Téged már beszkenneltelek? Aha, akkor meghalhatsz. Ne savazzál! Te! Mondom, hogy ne savazzál! Lesz egy kis patkányka. Ez olyan coki. Nem coki? Most megvan. Jaj. Here they come! Megjönnek, jaj, jó. Nice work. Ez lesz a memory trigger. Jaj. Turian arc not dead yet. Defend Turians from the... Oh, basszus, bocs. Ryder! Bakker. Roll car!
What are they doing out here? Those are Natana's uniforms, Pathfinder. Turian Arc? Nem tudom, de ők nem vagyunk. Jó, az meghalt. Basszus kulcs. Mi, hogy ki, mi, hol, mi, hogy? Ágon. Hajj meg! Nem hajj meg, akkor hajj meg. Azaz. Bé. Hát az mellé ment. Nyíljatok meg! Lőszerszár, meg ilyenek. Mikor körbelövöm őket, az nem túl hasznos, ja. Tech kombó. Jé, van ilyen kombóm, de jó. Tehát nem csinálok. És mit nézzek itt? Nincs ott semmi. Ez hülye. Mi? Bakker. Jó, megtisztulunk azok. Jó, szerintem az is meghalt. Aha, szuper. Jaj, remélem többen nem jönnek. Jó. Good work. Ja. Kéne egy kis lőszerszarja, de itt már nincs. Kifogyasztottam. Ott a memory triggerem. Turian Camp. Majd ott lesz lőszerszar amúgy. Te tapad. Így, nézed már. Torexarus. Ez annyira nem érdekes. Ez nem kell? Jó. Betriggereljük ezt itt. Sam, another memory prompt? One of your father's memories is now accessible. Return to Sam Node on the Hyperion to investigate further. Jó. Akkor itt nincs semmi érdekes. Speak with Sam in Sam Node about an unlocked memory. Szóval megint itt rá. Itt egy tutorial leader. Ez mit csinál? Shot to the gut. Painful. I appreciate the help back there. Name's Avidus Rix. Sorry if my methods seem extreme. Civilian life is trying. Ryder, human pathfinder. You former military? A Spectre. Special tactics and reconnaissance. Did the Council's dirty work for 15 years. So you're used to being above the law. Well, good thing there are no laws in Andromeda, huh? The initiative was my retirement plan. Then Natanus hit the Scourge and bam! Woke up here. What happened? Where's the Ark? No idea. Had to break out of my own damn stasis pod. A fall like that should have killed you. Those pods are sturdier than they look. But most of the Turian population is still missing. Including Mason, our Pathfinder. Sam hasn't transferred to me, so he's alive. Just don't know where. He hasn't made it back to the Nexus. Knowing Mason, he's out there looking for me. Mason dedicated his life to Andromeda. He's too stubborn to die now. We need every Pathfinder we can get.
The debris and stasis pods from the Tannis are scattered across the sector. Between the two of us, we should find something. You go left, I go right. Something like that. Here's my frequency. Call when you find something. Keep an eye out of Argonatanus surveys or debris. Jó. Beszkennellek. I can't believe this is really happening. Thought we'd be stuck here forever, or until the aliens killed us. We built this camp from what remained of our stasis pod. If we leave, we can't abandon our wreckage. There's debris we couldn't get to out there. We have to take it with us. Anything from the crash belongs to the Initiative. It'll go back to the Nexus with you. Good. No telling what's still intact. Don't want hostile aliens using it against us. If you find anything from Ark Natanis, tag it for recovery. Oh, and thank you. Tegnatanus debris for Turian salvage. Datapod. Jó van. Ez is megvan. Erre mi van? Tegnatanus debris for removal, un havarl. De jó. Azt sem tudom, az ott hogy jutok oda fel? Fenn sem tudja. A viability meg még csak 8%. Úristen, ennyi... Oké, hagyjuk. Ez amúgy az még volt, vagy semmi? Ja, nem semmi. Tök jó. Ennek a tetejére nem tudom, hogy jutok fel majd. Pedig valahogy föl lehet. Valahonnan. De most erre akarok menni, arra. Az úgy nem jelölődik ki, de hál' Isten. Centrális. Ki fog sütni a napocska. De jó. Tök jó. Az mi? He? Furi. Eltűnt. Ja, az a jelölésem volt. Oké. Például ez itt mi? És hagyjuk így, úristen. Még van a legközelebb? 57 méter. Konténer. És ezt így anélkül... Jé. Ark Natanis debris, tagged for salvage. Érdekes, hogy enélkül meg nem látszik. Jaj, ez jó. De még van egy jó pár darab.
Állni kell. Arc Natalis debris, tagged for salvage. Ott van 90-100 méterre, ha? Van 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ja, pont ahonnan jöttem, de jó. Jó, most nem érdekelnek így. Ja. Itt van egy felkiáltójel. Sem is úgy nem megyek mi. Állj már meg. De nem is tudok bemenni. Gyanús. Ott a hajónk. A bánatos az van ez a felkiáltójel. Akkor lent mi? Hogy ő volt, az nem. Nem ő senki. You don't feel any different? I don't think so. Why? Do you? My mind feels clouded, but I don't know if I'm just tired. You weren't lying. Kira had told us everything. She even had pictures. I apologize for the indifferent welcome you received from me earlier. Don't worry about it. You had no reason to trust me. The last aliens you met were Ket. Ryder, what you have done here, your remnant understanding, and your Sam should convince Ephra you're an asset. We should speak to him as soon as we can. Perhaps on the Tempest? Kieran, I've been thinking. If Ryder can use remnants, couldn't we fix the monoliths? Stop Haval's decline? Havarl's decline? This will take time to explain. We can discuss it further when you have time. Level up Trail of Hope. És ki az Ephra? Setting World. Resource Center. Sandstorm assault rifle. ...197 damage, rate of fire, max clips size 16. Ez nem túl jó. Csak 20-as levelnél lehet? Én hanyas vagyok? 12. Hát franc, kipróbáljuk milyen. Akkor mit nyomjak itt? Azt mondja, pliu, sem lehet. Miért nem? Jó. Oks. Kipróbáljuk, hogy milyen. Weapons Milky Way technológia. Armor. Soti pisztoly, mi a sniper rifle, isi harai. Assault. 689 damage. Rate of fire, maximum, Atsurari, és a rohadt nehéz a...
57-es, 53-as, 50-es. Letoljam, akkor is ki akarok próbálni egyet. Vegyünk csak, még itt van másik. Pisztoly, shotty, sniper rifle, muti. Ultra rare blueprint. 51-es a súlya. Maximum damage 323. Ez a Noladen. Rosered SMG. Tókinosult, illetve zalkinosult ellenet sniper rifle. Ketlenet. 291 damage. Nekem ezt tetszik itt. Majd kipróbáljuk, hogy milyen... Mi ez az akármi? Real performance. Ezt mi lesz, megnyomom? Electrical conduit. 500 moving slow with a drum whip, 10 moving faster. Sticky grenade launcher. Tudom, én fejleszed. Na jó, azt meg nem lehet. Jó. Armor. Nincs hozzá urán, aha. Az jó. Development, ez mi? He. Intuitive Recon Arms, 400 mag shields. Weapon Atsurari. És akkor mi van itt, mondjuk megnyomom, és akkor... Biotic Recharge, Combat Power module. Duration, medigél. Nincs medigélem. Plusz 200 max heal-t. Mikor rakunk egy ilyet, aztán azt tudom, hogy működik ez. Combat Power module. Recharge Speed. És akkor mi van? Unequip Craft. Ja. Jó, és akkor hogy szerelem magamra? Mi van itt? Pluty, we have required materials. Nincsen hozzá vas. Autó. Na jó. Elég volt ebből. Menjek vissza a hajóra, és hívjuk meg azt az akárkit. Rashilvír, azzal még mindig nem beszéltem. Assistant Torvar. Kieran wants to talk more about Haval's decline. We should discuss it when you have time. The jungle is watching me. I woke up with vines crawling across my Szék veled fogadjunk, hogy nem. What now? Takarodj. I won't bother you further. Skippellek is. Ez a felkiáltójel izgat, hogy ez most mi? Ja, te vagy az? Itt vagy bent. I heard you were out here. You saved Kirindol's team. The name's Ryder. I'm with the Andromeda Initiative. They say you want to help us. I wonder what you're prepared to do. I'm ready to prove my people are good allies. A strong statement that doesn't answer my question. My name is Rochelle Veer. I'm an archaeoastronomer. I study our ancient cultural records for stellar phenomena. I piece together lost knowledge of ages past.
My goal is to find undiscovered colonies we lost contact with, potential allies against the Ket. You think there might be Angara worlds you don't know about? That's what I was trying to learn. Then this happened. I was away when the disaster struck. I thought my home was destroyed, and all my research with it, but I just learned part of the building survived. I'm trying to recover my research data, but the wildlife won't let me near my old home. These house guests, I assume they're of the hungry variety? The structure has become a breeding ground for insects and predators, too many to face alone. Your work is too important to lose. Let's get it back. I'll provide my home's location. Just recover my research materials from the computer. I'll remain in contact with you by comm. Thank you for this. És ez merre van amúgy? Diga. Jó, itt van a közelben, hál' Isten. Na, simán megszerezzük, jöjj. Mennyi ajtó? Nyé. De ellentétes irányba kell menni, futás. Ó, az jó lesz. Köszönöm. Szóval arra. Tök szép ez a hely. Halálos, de szép. Főleg ezek a kis biolumineszenszáló növények. Tök jó. Ott van 96 méterre. Látunk magad is van valami? Mindegy. No, para. Csak olyan böszne szar nehéz lenni. Ja, azért az. Ja, szírkálom minden. Na jó, ez túl sok. Jó van. Kis lőszerszar. Na úgy. Erre mellé nyomok. Pathfinder, the computer system appears to be damaged. Let's see if we can recover anything from it. Pathfinder, the computer's data core is damaged beyond repair. Rochelle, it's Ryder. We're inside your old home, but your research data didn't survive. All your effort and risk for nothing. I'm sorry. The risk was worth it. You just got unlucky. Years of my life gone. You didn't have backups? Of course, but they went down with the city's network memory center. That site is now buried underground. Even if you could find an access point on the surface, the odds of recovering anything are remote. Good scientists don't quit until they've exhausted all possibilities. If you're willing to press on, so am I. I can point you in the general direction of where the network memory center used to be. You'll have to hunt for an exposed network node. I'll stand by. Thank you, Pathfinder. Mi jó tettél? Hát, minerál cuccos, magnézium, szilikon, titán. Jöhet. Forgot a find the network access node. Hát nem saját magamat akartam nézni a térképet. És nem tudom, mit csináltam. Tehát azt így megnyomom. Nem cseréli le. Cserél vissza. Úgy. Oda kell menni. Jó. Főtt tupi. Mi ez a tupi?
Mi köpöd még? Ó, te. Tumpi. Mi az a tumpi, te? Ember. Tényleg amúgy... miért zizettem itt? Pathfinder, I've detected energy readings consistent with an active network node. Is it on the surface? De miért tumpi, Find te? out. Amúgy ezzel nem kell beszéljek a... hallelujával? Stay safe, visitor. Jó, akkor szia. I'll get going. Be careful. You too, Ishari. That went well. Mi kell? Itt megy egy csövecske. És ezen én mit csöveljek? Itt van valami cucc. Még itt beragadok? Na. Computer. Eller blod. Network connection is established. I'm logging in. Searching. I found them. Research files downloading and done. You did it. We did it. Go team. If we recovered this data, we may be able to access everything lost in the disaster. I'll alert my colleagues. You've accomplished something amazing, Pathfinder. Na. Viability-s növekedett. Jaj, de jó. Szuperek vagyunk. Szerintem most vissza kéne menni a hajóra. Hol a hajóm? Hajó! Amúgy ez itt mi? Arknaten. Ez is egy ilyen bigyó. Mondjuk az itt pont itt a közelben van. Hol van? 60 méter. Így belakadok a gazba. Nem, ez szolgöttál, tumpítani. Mi az, hogy szolgöttál? Te, ember. Állj meg. Egy kis loot. Arc debris, tagged for salvage. Több is össze kéne szedni. 75-80 méter, 90 méter. Direkt írsz hülyén, mi? Te. Lüke. Igen, szoktál, képzel el. Először is a loot. Arc debris, tagged for salvage. Na, akkor azt csináljuk már meg. Én felmásztam a fára. Central Live. Konténer. Itt kéne lennie valahol cuccnak. Megvan. Arc debris, tagged for salvage. Oké. 60 méter. És 70. Most már 60. Futika. Annyira rohadt jól néz ki ez a bolygó. Tök jó. Arc debris, tagged for salvage. Volt itt konténer? Jó, akkor nem. És nem akarok visszamászni abba a lyukban, amiből éppen ki tudtam jönni. Tudti le kell menni oda fogadni, mert sűrtumpit szokott lenni iga. Mi van? Istenem, nem akarok visszamászni abba a lyukba. Ezek ennyire messze vannak. Limited skill points, jó, nem baj. Nikkel. Konténer. Na, megjött a Szilvának a pálinkája. Hello!
És komolyan? Nem akarok oda lemenni. Úgy örültem, hogy felmásztam ide végre. Jups, akkor leesek. Jó, nem baj. És nem haltam meg, de jó. Hát akkor most vele jöttem. Arc debris, tagged for salvage. Oké, és itt lent még van valami, mert akkor visszamászom. Ó, bakker, persze, hogy van. Nem ezt itt megélőjük így. Te hülyék vagytok. Akartam jelölni. Mondjuk a térképen kéne. Így. Szedjük össze azt a két teget. Jó, sejtettem. Fordulj már meg. Mindig egyből a jó irányba megyek, mindig. Egyből átlátom a térképet is. Jaj. Ja. Pipiri. Jó, itt már megöltem az összes lény. Már csak 90 méter. Jó, muszáj. Ez van. Szedjük össze a lootot. Arc debris, tagged for salvage. Még egy van itt. Ne fussál már. Itt is vagyunk. Állj meg. Lútocska. Readings indicate all Turian wreckage on Haval has been found. Tell our salvage teams. Good. Tell our salvage teams to get busy removing them. Jó, akkor mehetünk. Amúgy miért nem megyek fast travel-lel? Hol a hajóm? Itt van. Inkább futikázok, mint valami hülye. Miért vagy ügyes? Nem is csináltál semmit sem. Olyan szép ez a bolygó. Tök jó. De jó, szerintem menjünk vissza. Tempestbe. Ja. Leaving Avaril. Bridge is yours, Pathfinder. Pathfinder. Csak talán ezt nem mondanák 5 másodpercenként. Ja. Jal says Evra is waiting for your call, Pathfinder. Oké. Pathfinder, you have new email. Jó van, oké. Na, még valaki? Asari akármi. A korától. There is a report of Asari refused an EOS. They made it. Might know about their arc too. Let's talk when you are free. Nem. Ja, persze. Fromlien. Úristen, ja, upszi. Másik. Mi van? First thing I did after I figure out who they really talk to, because we all know you, charge.
Low console Veron. If you see any message from her, it's just me reaching out. Damn, list media attempt for first contact. Jó, hát ez baromi érdekes. Lexi. Ez mi? Crew physical and mental welfare. I told this sender following the four plans at the end. Jó, van marha egészségesek leszünk. Pathfinder Rider of the Human Initiative. I heard privately from Efra, the leader of Resistance. He is very impressed that we were able to help our scientist on Havarl, and I have made sure that he knows that you played a key role. Maybe he's already said these things to you, but if no, Efra probably hasn't. As for me, I've learned a lot about trust being on this team. Letting my family and trusting you and me, the others. I have learned that trust I'm more of feeling than a science, and it seems like it universal truth. Universal, get it? I try to be even more trustful in the future. This segment might change my life. Good night, Charles. Jaj, Istenem, jaj ne, jaj ne, azzal is beszél, jaj ne, mindenkivel beszélni kell, jaj. De tudok inglisul, csak nem 100%-osan. De olyan előbb nem oda kell menni. Itt is repülni akarok, jó van. Have you talked to Jar much? Igen. Oh yeah, traded swear words. Really? That's what you asked him about? Ez a Jill-lel nem akarok beszélni. Different tech base and you start there. You want to talk shop? Talk shop. I want to know. Na várjunk. Ki merre van amúgy? Ott a Cora, Suvi, Kalló, Liam, Lexi, akárki. Jill meg én miért itt hátul? Itt mi van? Engineering. Én Isten, ezzel Jill-el beszéljek. Na jó. Hey Ryder, what's the story? Semmi, szia. Good talking to you, Gil. Anytime. Jó, azt hittem, hogy valamit akar. Mi ez a bigyó, amit itt nézünk? Jé. Lexi? Nem azt akartam. Ez mi? Ez nem érdekel. Amit kell valami shieldet, nem tudom, mit csinálnom. OMP status control. He? Most megnyomom, mi lesz? Collect arra volt. Collect. Ezt hiába nyomogatom. Jó, mert nincsen ilyen cryo akármi. Na mindegy. Nincs olyan pointom. Ez mi? Research Center by Cell Kiosk. Mi? 8884 kreditem van. Itt mik vannak? Minerals. Biztos. Na jó, ez nem érdekel. Nem akarok veled beszélni. Hey Ryder, what's the story? Nem tudom, de takar, hogy menjen az útból. Anytime. Istenem. Pont ott áll. Ezt akartam. Research Center. Weapons, armor. Heals Defender armor. Ilyet lehet? Research-olt ki. Miért ne? Fantasztikus, nem tudom, hogy rakom magamra, de mindegy.
kínai, na mindegy. Lexi. Nem a Lexivel akarok beszélni, Lexi, úgy. Yes? Ja, semmi. I'll let you get back to it. I'll be here if you need me. Azt hittem, hogy beszélni akarnak. Jill amúgy miért nem itt van? Sokkal egyszerűbb lenne elérni. Pim, pim, pim. Jó, akkor itt lemászunk. Egyszerűbben megcsinálták volna, hogy leugrunk, aztán cső. Na szóval. Szemgolyó. Ja, semmi. Akkor Nexuson kell vele beszélni? A franc. Mindegy. Mi? Az mi? Nem, de valamit összeszedtem. Valami korai űrharcot. Ja, azt hittem, hogy a... Nem ezt akartam, jó. Én az armort hol tudom változtatni? Lehet, hogy a loadoutnál. Itt van valaki, nincs senki. Erre? Valaki éppen fürdik. Ja nem. Kukucs. Mi van erre? You know, there was a time when Sid was afraid of space. We were traveling a lot, and one day she just woke up and realized there was nothing outside the shuttle walls. Happened more than once. She'd panic. I'd hold her for as long as it took. She doesn't even remember now. It was only for a month or two. Funny, huh? The things they don't remember. And you feel like it's up to you to hold on to it, or else it's just gone. And there's just something there that you know you're missing. Drac? Just hold on to it. Pathfinder? Semmi. We can talk more later. Sure. Szerintem valami beszélni való van itten. Mitől függ, hogy mikor lesz, meg mikor nem? Veled mi van? Ryder. Szia. You probably have work to do. We can chat later. You know where to find me. Oké, ezt megbeszéltük. Ez mi a tök? Itt érdekel, mi ez? Lion's new evocation plan 22 seconds of for best time. A pleasant intersection stirred into hot water or produce say tavum. Na is beszéljem. Várj, most merre akarok menni? Megvan. Na végre, legalább most nem ott fent vagy. Have such fire, PB. It's thrilling. You were bold to make the journey here. Yeah? Thanks. I guess I was. M? And Cora, I imagine your decision was mindful of your potential and brilliance. Mi folyik itt? Is there something else? A few more questions, if that's okay. Well, we won't know till we try. Can you tell me more about the Ket occupation? It's a difficult subject. I'll answer what I can. I may get emotional. When the Ket came, why didn't you fight? They didn't give us a reason to. Until they did. Then it was too late. Perhaps you think we were weak?
But the Ket are ruthless. They are masters at knowing exactly when and how to strike. I get that, believe me. Ket and archon. Have the Ket always been here? No. Some, like the Moshai, are old enough to remember the time before the Ket. But I don't. Nor do my mothers. And the Archon came with them? We think so. Resistance intel on that is unclear, and few have seen him in person. And lived to tell? And lived to tell. What's living under the Ket been like for you? Do you really want to hear about these things? They're painful. I asked, didn't I? It's like living on unstable ground. Every day brings more horrible news. I part company with someone not knowing if I'll ever see them again. When I was a boy, my father vanished from my life. One horrible day. Was he in the Resistance? No. He was a technician at a mine. He went to work and didn't come home. That happens for an Angara child somewhere, every single day. Well, enough about that. I want to learn more about your species. What would you like to know? Mindent tudni akarunk. Legyen erre az előbb. Is there a central Angaran religion? There are many variations. An almanac could give you an accurate number. But if you are a believer, the essential tenet is, after we die, we are reincarnated. We evolve to make our families strong. Born from what was before. Blessed to be better than before. Are you a believer? No. Yes. Sometimes. I don't know if it's the same for humans. Sahuna, my true mother, is a firm believer. She's a Moshai? You studied with Moshe Sefa. Is she a teacher or a religious figure? She's many things. She's a clear thinker with deep knowledge and insight. She teaches and inspires. She's beloved. I love her. Love. Many Angara seem to. Really? So one of those professor-student things? No. Not that way. Moshe Sefa is 115 of your years old. 115 éves. Ez jó. How many colonies do you have? On what planets? Since the Scourge, we've managed to survive on a small number of planets. What we know from before the Scourge is mostly oral history. We did have spaceflight, and the stories tell of 5 original colonies. The Angara seem so open and free with their feelings. Are we? We're certainly not ashamed of our feelings. We're taught that feelings and beliefs should live on the outside, where they can be dealt with, honestly and openly. Don't people get hurt? Of course. Then everyone deals with it. That's the point. How long have you had electromagnetic capabilities? How did they evolve? No idea. Biology doesn't interest me, but I'm sure you can easily read up on it. That's disappointing. No biology at all? How do your eyeballs work? An internal lens focuses an image onto the retina where it becomes electrical impulses that are deciphered by the brain. You took my sarcasm as an invitation to show off. Pitiful. Well, enough about that. I'll see you later, Joel. Stay strong and clear.
Yes? Ja, semmi. I'll see you later, Joel. Stay strong and clear. Igenis. Na. Amúgy mennyi pontom van? 5. A túltöltésre kéne valami jobb. Vagy azt kéne fejleszem. Turbocharge Strip Mine. Van itt róvom, no, sok véplekles lesz. Ez a túltöltés nagyon gyenge, de hát csak fejlesztenem kéne, és akkor jobb lenne. De én gránátozni akarok. Combat. Omni Grenade. Barricade, Trip Mine, az milyen? Ez is vicces. Ki kéne próbálni. És akkor hogy van, mit nyomok? 3 szög. De menjen a Trip Mine. Legfeljebb rossz lesz. Ja. Jaj. Neki van 2 pontja. Shield boost. Boostoljad a shieldedet, úgy. Vagy 2 pontja van? Ja, de remélem, az több kell, ja. Vektorka. 2 pont. Töltsd be. Hát, majd ha jobban fejlődnek. Jó. Jaj. Ugye. Ennek van 3 pontja. Invázió. Mi ez a dualist? Legyen az. Liam. 2 pontod van. Már mindegy, jó így. Nincs elég point. Ja, iszom. Akartam még itt beszélni valakivel? Szerintem nem. Akkor húzzunk innen. Veled aztán nem. Liammal beszéltünk? Állj már meg. Állj már meg. Szülye. Hú. Just waiting on that armor requisition / project. No pressure. Armor requisition / project. We'll talk later. Azt nem tudom, hogy csináljuk, de biztos. Prepping VidCon communications. Oh. Effra Dettes Hope. Jó. Commander? Pathfinder, Joel's been keeping me updated on your
adventures, your good deeds on our behalf. I meant them. I want you to know you can trust me. You went out of your way to free that science team. A selfless act. But your true agenda is clear. To explore Aya's vault. Jarl says you want to help find the Moshae. Why should I let you? I'd like this to be the beginning of a strong relationship. Keep your promises, and little by little our bond might grow. We've managed to trace the Moshae to a special Kent facility on Vold. Why special? These facilities are protected by a dynamic shield tech we haven't been able to crack. We're close, but its ability to adapt outstrips the speed of our current processors. Pathfinder, adding my processor to their program would no doubt make the difference. Ephra, I can help. Respectfully, this time you need my help. Respectfully, the Angara don't need anything from you. We take care of our own. With the processing power of my AI, I can guarantee the shield breach. AI? Of course, that makes sense. He's physically connected to me, so I need to... well, I want to go. It was risky to be honest about your AI, and honesty makes you different from the Ket. I hope so. You're welcome on the mission. Thank you. A team will meet you at our base on Vold. They'll take you to the Ket facility. Stay strong and clear. Goodbye. You mid the resistance on Vold in the Nova system. Jal? Sose hova bújtál? Ó, Isten, keresgáltam az egész hajón. Wow. Na, és megint vele kell beszélni. Ja, nem látom. Tök jó az a galaxis. Erre mi van? Did you hear the news from Eos? Asari refugees showed up at the outpost. Only a few, but that's better than none. Bradley says there's an officer in charge, Hidaria. She could know where the Ark is. Biztos majd beszélünk vele. We'll head to Eos and see what she knows. Good. Rumor says Sarissa Theris was on the Asari Ark. Exactly who we need. Who's she? Probably the best commando strategist alive. Her biotic shields saved hundreds at the Battle of Kirkus. Apparently, Sarissa's acting as bodyguard to the Asari Pathfinder. She's probably got a plan out of this mess already. Well, someone's a fan. No, I just like... Look, we need someone with her experience, that's all. Is military strategy really what we need out here? Someone has to protect the Nexus. Can't afford to turn away allies. When you're ready to look, we can catch Hidaria at Prodromos. Wouldn't mind tagging along. Jó, majd beszélünk a Hidrával. Jó van. Ez a bogár még mindig itt van. Van több bogárom. Mi az két bogár? Fúj. Hát ez kettő bogár, eddig egy volt csak. Oké. Bogarinyó. Itt van valami érdekes? So, you've gained Ephra's trust. No easy feat. I still don't think he likes me. That's just his way. You should be more worried about the Rokar. Ephra made it seem like you had experience with them. I know their leader, Aksul. We studied together under the Moshae. But unlike me, he was a good student. The best, actually. Then he knows about Remnant? He did. It's a long story. Give me the short version. Aksul was captured by the Ket. He spent a year in a forced labor camp before he managed to escape.
can't imagine what he must have gone through. He has scars that would give you an idea. When Aksul returned, he no longer cared about the Remnant, or anything, except destroying the Ket. Why not join the Resistance? Aksul's not the type to follow orders. And I think he was bitter we weren't able to rescue him. So he formed the Rokar. We didn't give them much thought. But since your people arrived, his cause has grown. Nem is cica, hanem matka. Vagy nem is matka, hanem tita. Tito! More of a reason to set things straight before they get out of hand. I don't think Aksul will listen to you. He'll make you want to kill him. I have to try. If Helios is to be your home, I guess you'll have to deal with the Rokar one way or another. There's a recluse on Havarul who escaped with Aksul from the Ket. Her name is Tholdir. She might know how to contact him. I'll send you the nav point. És mehetünk vissza majd a Havarulra, de jó. Aksul is very cunning. We can't underestimate him. My mothers are worried sick about the cousins that joined him. I'll see you later, Jal. Stay strong and clear. Jó van, erősek leszünk és tiszták, fantasztik. Na. Hol a kijárat? Én most mehetek arra. Meg kéne nézni ezt a, hogy hívják, bolygót is. A legelsőt, amit bebigyuszoltunk. Ugye ez mi a tosz? Na mindegy. How long does it take to learn piloting? Depends how you apply yourself. With your mind, you'd be adept in a few weeks. Yeah. Na. Ezt mikor használom? De miért nem lehet? Ez miért nincsen? És nekem soha nem lehet assault, vagy mi ez a sniper riflém? Nem értem. Jó, akkor nem változtatok semmit, nem lehet semmi változtatni. Szuper. Armor. Hát akkor nem itt kell armort változtatni, akkor azt nem értem. Kocka. Ezt én nem értem. Hogy a rákba lehet armort erősíteni? Vetra helyett most jön valaki más. Ki legyen Pibi, Liam, Drak, Kora, vagy Liam. Mondjuk az a Pibi az idegesít. Nem, de legyen ez. Mi az, hogy nem jön rá? Pedig ott van, de nem lehet csinálni semmit. Nézd meg. Mi a jó pipürötje, csak itt van egy armor. Confirm loadout meg select. Hogy a rákba fejlesztem. Aha. Megnyomtam. De a többit, Istenem, miért ilyen túl bonyolított ez a hülyeség? Akkor itt meg nincsen ilyen bigyóm, pedig azt hittem, hogy itt fejlesztettem valamit. Ne neves!
Hungarian Gorilla Armor. 3%. Akkor így fölraktam azt most. Aha. Hát ritka hülyén nézünk ki. Pedig ilyet is fejlesztettem. És ez hol van? Na mindegy, kipróbáljuk, hogy milyen. Kiugrok az űrbe. Ezekkel kell valamit beszéljek. E-mailem jött megint. Ja. I knew you are a busy. Busy. Amúgy. Ez ki? My brother Dash was my best friend. Nem is jött új. The discovery of Aya was just what we needed, Ryder. The Angaran scientists have been so generous in sharing their wisdom. It's been amazing. Angaran expertise will be a tremendous help to the initiative. We were certainly hurting for it. I'm thankful the Angara were willing to risk working with us. I'm afraid not all of them are quite so friendly. Some give trust easily. From others, you have to earn it. I'm confident we'll get there. I should get back to things. Sounds good. Kallódó kallóval. What can I do for you? Mindig ugyanazt mondja. What do you think of the rest of the crew? I'll admit it. Gil's rather irritating. He insists on redesigning systems rather than maintaining them. He likes to do things his way. That doesn't make it the right way. No, try. I'll let you concentrate. You know where I'll be. És följöttünk az erre a hajóra, utána visszamenjünk a bolygóra. Tök logik. Havarl. Na majd mindjárt. Szóval mi a helyzet itt? Itt lett egy új rendszer. On, oja. Ott van a World. Oda is el kell majd menni. Ja. Ehhoz meg kell nézni, hogy mi a szituáció ott van vala. 1000 éve nem néztünk oda-vissza. Home of Eos and Prodromos. Nézzük meg, mi van Prodromosszal. Ja. Jó, az így mindenhogyan menjünk. Ilyen Nexusra is vissza kell menni szerintem. Aztán el lehet kóborolni. Kéne valamit kajálni. Valamit. Csak nem tudom mit. Jöndegelek. Ritka hülye nézek ki, elég jó. Back where we really started. What's new on our first home? The Kett still maintain a presence. Skirmishes are frequent, and travel requires caution. They never learn. What else? The atmosphere continues to clear, but radioactive hazards pool in some areas. Study is ongoing.
and remnant remain active on the surface, but also as detected by seismic readings. Point of contact for all this? Your people, Pathfinder. Prodromos is expanding, with all the trials and discovery that building an outpost represents. Grounded in research. All data about newly accessible EOS is from their work. Well, let's make sure it gets the attention it deserves. Szóval a kettek ide is eljöttek, hogy rohadjanak meg. És nem akarom szemeszni, de... Úristen, mi van itt? Cora Harper, Asari Ark. Ott egy csomó felkiáltójel. Na, erre. Veled kell beszéljek? Pathfinder. A word with you? Jacob Mitney. Pathfinder. Jacob Mitney, research and development. My team's just getting set up here, but we've made a discovery you might want to check out. All ears. We've put together a blueprint for augmenting your armor plating. Uploading it now. If you can collect the necessary resources from around EOS, it should work. Okay. Sounds useful. Good thinking, Mitney. This could form the basis for armor production across the initiative. Scrounge safely, Pathfinder. Craft the Pathfinder chest, Pieter. Lost drones. És ezt most miért nézegessem? Így. Find all the... nulla... Isten, mindent keresni kell. Oké. Okay. Van valami érdekes? Semmi. Hello, Pathfinder. Hello. I'll be interested to see what your scientists learn of EOS. Jó, hogy egyszerre beszéltek. Nagyon jó. Hol volt az a másik felkiáltójel, ugye nem itt? Hát nem. Ez merre van? Pedig itt vagyok. Korábban. Ne, van. What do you need, Pathfinder? Semmi. EOS viabilitja, mi van? Thoughts on how the outpost is doing? The planet? Stellar. We keep it up. We'll make this world look like the brochures. August Bradley. Thoughts on your boss? The old man. He's pretty tied into what happens here. I just pick up the day-to-day scraps. Good at cracking the whip for these science types. Doesn't fall for the details. I hope he's proud. Feels like he's proud. Na jó, addig csá. Ja, cat activity. Any trouble with the cat? Clearing the sky cleared it for the bad guys as well as us. So, some uptick in hostility was to be expected. We've some tricks up our sleeves, thanks to the research teams. That only goes so far. Your expert is still out there. He'd have more current information than I. Jó, csá. Another time. Of course. Na jó, mindjárt jövök.
Na szóval... Hogy csinálok olyan chestbigyót? Veled kell beszéljek? Bradley? Pathfinder, if you have a moment, Hanley could use your eyes on something. Mire akarsz Honestly, nem I'm not szememet? sure what's going on, but she'll fill you in. I'm not sure what's going on, but she fills you in. Okay. We'll talk another time. Goodbye, Pathfinder. Nem tudom ki az, de beszélünk vele. És ez hol van? He? Ramirez. Right. No, de fura vagy. Jesszus. I'll leave you to it. Come back anytime. Preferably unhurt. Jesszus. Akkor hova rákba jöttem meg, minek? És merre van az a felkiáltójel? Jaj. És ez melyik felkiáltójel megőrülök? Ezzel cső, ami nem ezzel kéne beszélni. Oh, you're back. Hi. Can I help you? Nem. Bye, Fox. Bye. Stay safe out there. Hú, azt az bánatba kell menjek. A bánat összezben az a felkiáltójel. Sorry, friend, but Pathfinder. That's a new one. Usually I get one finally showed. Are you kidding? Everyone knows you. You're why we're here, and I sure am. Here, Danny Messier. Couldn't wait to be deployed, but I thought the shuttle would take a little longer. Hoped, actually. Pathfinder, what do I do? A whole world is too much potential. We need people studying the tech that saved this world. Right, the remnant. Yeah, I can get up close and really dig in. Great day to be alive, Pathfinder. To have purpose. Ja, megvan. There. Did you feel that tremor? We've been tracking major seismic activity lately. But I don't know what's causing it. Something strange is going on out there. An earthquake something? Or volcano something? I'm guessing a remnant something? That might help us. Eos has massive underground rivers we can't tap,
but altering those tremors just right might crack the ground for irrigation. Our seismic survey hammers would be perfect. All I need is someone to place them. Please? What's a seismic survey hammer? Fox built them. They punch like a dozen Krogan and cause vibrational changes underground. The hammers give good geophysics data, but honestly, they're just fun. You got it. Just tell me where to go. I've marked out the areas where the tremors seem centered. Trigger the hammers there. Just be careful. The tremors are getting worse. Anything else before you go? I've got to go. Keep up the good work. Kowle, Pathfinder Chest piace. És azt hogy? Ez így mi? Nem mutatja. The hammer, find all drones. Na jó, akkor elmegyünk valamerre. Ott is egy felkeltőjel. És azt miért nem mutatja, mi az? Ásványbigyó. Akkor nézzünk itt körbe. Ja. A difficult start. It's admirable you kept trying. Nézzük meg azt a drónbigyót. És arra kíváncsi vagyok. Most az kijelölt az összeset alveremet. Lehet most már nincs is sugárzás, de jó. Ja. Elmegy. Ott kerék meghajtás. Ennyi már. We lost a lot of worlds to the Scourge. Seeing one more or less reclaimed is strange. Jöjj, kimászok a pályáról, mi? Misszió alja, oké. Akkor nem erre kell jönni. Jó. És akkor hogy megyek fel oda? Ide. Olyan akkor is arra megyek. Így. Tehát marhára nem ide kellett jönni amúgy, jó? Jihé! Itt van mellettem egy felkiáltójel. Most ez hol van?
Azt mondja, hogy valamerre erre. Főbb kimászok a térképről. Jó, nincsen sugárzás. Juhú. Egy datapad. Chief Engineer Grace Lito. Recording Initiative Cryo-Identification E97 Durango. Chief Engineer Grace Lito. Last one out during the evac. Gave it everything she could. Maybe that's all you can do. Jó. Ez ki? És miért nem írja ki? Ilyen sajtos stangli. Megvajazva. Erre mi van? Ja, a drónok. A drónok harca. És egy kis tarjával. Úgy oda kéne elmenni majd. Mit tudom, menjünk az egyik irányba. Valamelyikbe. I hope your colonists don't just work. These worlds need normal life. Okay. Egy piros pötty. We had a legend that formations like this were from the weight of the sky, long before the scourge. Itt van egy ilyen bigyóm már, jó? Feketek, rohadjanak meg. Üdvözlő beköszönés. Pathfinder, I advise caution. Remnant activity may be hostile. Ez a piros. Ja, ez amit leraktam. Csak nem akarok rálépni. Ez a gránátozna. Hoppári. Hajjának vicces, kösz. És egy gránátomra rálépek, akkor felrobbanok. Nem, akár. Hol vannak még? Azokat már bebigyuszoltam. Mi lesz, ha ott átmegyek? Próbáljuk meg ki. Ups, de nem így. Na?
Semmi. Semmi se. Azt hittem, hogy lesz valami. Ezt nem szkenneltem. Pathfinder, I detect initiative equipment nearby. The person who left this behind, she was part of the first wave of colonists, wasn't she? The probability is high. This researcher may have left data pads at other remnant sites as well. De mit lőd ez a dzsár? Ja. Hát ez jó mellém. Na, az is. Ez király ez a levegőben levés, az nagyon tetszik. Az izékben meg nem megyünk bele mezően sugárzás. Ó, ott még volt egy. Semmet van. Ja. Ja. Mert van egy kis golyó. Jó, mondjuk a közelünkben ott van egy kis utánpótlás. Úgy nem tudom megváltoztatni a... Izét akarok, gránátot. Biotics nem van, throw pool. Ez mennyi pont lesz? 3. Sok vég, baklasszó, lens. Gyerekünk ide egyet. Anilliárt, jól. Omnigránát, az jobb lesz, így. Szóval merre akartam menni? Ez van, hol lesz fönt? Akkor menjünk erre. Ja, mit bányászok, itt nincs itt semmi. Pathfinder, this area can be mined for resources. You can extract minerals via your mining interface. Hát én nézem, nincs itt semmi. Jó, hát egy picit hullámzik, 1 milliméterrel feljebb ment. Elég jól... itt még jobban. Az egeket veri. Tolassunk csak vissza. De vagy szarrat a kis kapadőfos. Mert jó lesz, mi az R1? Na. Ez telebányázgat. Think that's it. You're welcome to this world. Few of us would come, even without the kit. Miatt az, hogy megint mit bányásszak? Hé?
Melyik? Nem. Pathfinder, this area can be mined for resources. You can extract minerals via your mining interface. De. Nem erre akartam jönni. Nem megyek jobbra. Inkább leesek ide. És tudjatok felmenni. És ezzel nem is értem, miért nem megy fel. Ne? Menjél már fel. Ne? A makói hagyma simán fölment volna itt, de mindegy. Akkor húzzunk le. Ne. Ja, Istenem, nem igazodok ki ezen az világon még. Inkább megyek körbe-körbe. Tök logik. Szóval hol arákba akarok menni? Ide. Ja, ez ilyen rohadt messze van? Oh. Hol vagyok én per pill? Ez rohadt messze van. De én hol vagyok? Miért nem mutat a térkép? Hello, spektrális atmoszféra. Mondd meg, hogy hol vagyok. De nem az a baj, de hol a kocsim? És ez miért nem mutatja? Szűj ez a térkép. Nem létezem. Nem, de akkor nem létezünk, cső. Jaj, mit bányásszak már megint? Na tessék, eredj! Hát mert most, hogy visszajöttem jó idő után, és nincsen semmi sugárzás itt. Hogy elhozz megint, mert visszajöttem ide. Mert 1000 éve nem voltam itt. Hát voltam a fagyos tájon, meg voltam a dzsungeles tájon. Majd vissza kell menni majd megint. Hát még csak 80%-os. Itt van valami. Tehát, hogy a view-t. Per pillanat, itt volt valami jó kis... Valami ásványi anyag, meg nyomorékelem. Ja, nem az. Eredj. Hogyni. A ketek meg ide jöttek. Hú. Jó, akkor lemegyek. Nem. Ezzel nem játszottam streamen kívül. Mi az, hogy vö? Mi van? Ja? De lőjétek itt a kocsimat. Ezzel biztos, hogy nem játszottam streamen kívül. Honnan lőnek? Ezt jól eldobtam. Hú, ezt szkennelni kell. Tudom már messzebbre te. Hát az nagyon szar volt. Jó, az a gránat neki fogy. Nagyon hasznos. Várjunk, ilyenkor menet közben lehet ezzel baromkodni. Konzolkívesebb barikád. Tripmine, flakkon, blablabla. Pool, Nova, Shockwave.
Próbáljuk meg ki ezt egy kicsit. Ja, háromszög. És oda beraktuk a sokvévet. Kipróbálom. Kéne egy tesztalany. Már nincsen. Nincs itt semmi érdekes. Nincs. Hát nem csináltam meg még mindent. A fagyos bolygón is csak ott pár küldit csináltam. Ezen a bolygón vagyok itt a legfelfedezettebb. Na most mutatja a térkép a kocsit, eddig nem mutatta. Na mindegy. Jó. Na szóval. Hol is akarok eljutni? Ide. Jó, az tök egyenesen van, szuper. Csak az, hogy a kettek ide már betelepedtek. Hupsz. Hát igen, 3 órán nyomom, jaja. Van valami lezuhant cuccadék. A world isn't home without water. Wonder what it's like on Eos when it rains. We do our Ezek a job. rohadékketek minden ott vannak. I bet that water's nice and cool. Ket machinery, Ryder. We should be careful. Yeah. A sok vév hogy működik? Tök menő. Na gyertek kis csicskák, gyertek csak. Ugye megdobott itt. Levél fel lehet robbantni, aha. De jó. Várj, hát próbáljunk ki a sok véve, mert lici. Sok vév, ez az. Eredj. Ez király. És most meghal. Akkor is király volt. Mi az, hogy inkább csak mászkáljak? Tudom, mikor... Megalap mindenkit. Igen, mert figyeltem a szövegre. Koncentráció volt azért. Szállj meg ki a kocsi volt-e? Olyni. Omniblade. És nem ölhetem őket megint meg? Akkor Florit. Csak kicsit közelbelül háromszögezzünk. Ez mi ez? Jó, semmi. Mi csak ketten voltak itt. Azok hülyék. És miért nem mászatok? Ez koncentráció. Na végre. Haha. Mi a tosz ez? Vajon ebben a vízben tudok úszkálni? Vagy megdöglök? Leaving mission, oké. És miért nem úszkálhatok abban a vízben? Milyen báj. De most miért nem lehet ebben úszkálni? Logikátlanság. Ez most a crash site-ot. Tényleg lesz? Yeah. Annak örülök. Reméltem, hogy azt nem hagyják ki. Egy kis lag. Te hülye. Véletlenül kiszálltam. Ja, csak én köpködő bánat. Semmi extra. Oké, Joe. Itt vannak a kitketek. Ja, az nem baj. Kíváncsi leszek rája. Na, hagyd próbáljunk el sok vévemet. Hú, az erős. Áú. Kutyacica. Jaguár, nem tudom mi a szar ez. Instant halál. Lehet, hogy nem kéne ész nélkül belerohanni.
Jaj. Choosing the right squad to complement rider's strength and weaknesses is key. Experiment with squad configurations. Na, most kinyírjuk őket egyből. Ezt ilyenkor olyan újra össze lehet gyűjteni, vagy nem? Egyszerű adag. Na. Nem tudsz futni, fuss már. Spotted a kick him. Óvatosan. Bújjunk a szikla mögé. Ó, lítium. Jaj. Hogy már te hír. Mi ez a kék bigyó? Jössz ez? Ez eléri, de jó. Tetszik az a sok lém. Hajj meg, légy szó. Mi ez a kék bárat? Érdekes. Jó sok golyom van. Mi ez a kék szősz? Ezt ki csinálja? Hajj meg, légy szó. Ez a bazi nagy gyere nem jött, nem tetszik. Nem ugye meghal. Az újra vannának, hagyd meg. Az még él. Te ki a tosz vagy? Jó. Ezt is már beszkenneltük egyszer valamikor. Egy kis lítium. És miért ég a tűz? Csak úgy poénból? Úgy látszik. Szemétketek. Hogy ez mi? Hogy itt már voltunk? Ó, no. Nem. Van 4 lőszerem. Konténer. Polimer, meg elemencek. Ettök ez a hely. Nincs semmi se. Majd tudom, hogy miket lehet eladni, meg majd miket nem. Annyi összegyűjtött bánatom van, hogy nem igaz. Nincs itt semmi érdekes. Jó, ennyi. Húzzunk innen. Volt egy kis ásványi anyag, de nem érdekel. És hova megyek? Senki se tudja. Ja, mert már túlmentem rajta, aha. He. Jössz. Itt föl kéne menjek.
Ja, az a legjobb, hogy én sem tudom. Any favorite holiday traditions? Rituals? My family was pretty secular. No ritual. It was just about being together. Odd. Sounds like our most important ones. De itt fölmegyek. Ja. Na, itt csak az gyorsabban. Itt is vannak ilyen bigyulákok, jó? Here they come! Tök jó az a bigyú. Az mi a fasz? Én nyeltak külön. Ezt tökéletesen megjelenünk. Csináltam egy kombót valahogy. Ja, itt is van még egy jó. Jaj. Milyen activity? Érdekel. Think that's it. Az mi a tosz? Biztos. Lítium. Ja, nem kadmium. Így a... Mindjárt beszállok ide. Jaj. A rákos toszba jutok oda, ahol akarok jutni. Amúgy ide akarok eljutni még mindig. Na mindegy, akkor azt úgy csináljuk meg. Aya is watching what happens on eels very closely. És ki az az Aya? Jézusom. Arra rövidebb lesz, aha. Ott van a spire. Ez egy kis rámpótláció. Ez egy kis időszerszar meg élet. Ez az. Ez nem az a gomb, oké. Kíváncsi, amikor lesz sniper riflém. Biztos szinthez van kötve. Annak használata. Na szóval még mindig oda akarok eljutni. Ez lehet, hogy fönt van. Ja, és fel akartam menni, nem? Nyújtózkodás. És jól tudni, hogy ez a pont fent van, vagy lent. Itt remélem, a mint. Nem jelölnék ki az összeset, tök jó lenne, és meg lehetne találni. Haligím! Hali. Nem jó irányba fogadjunk. De. Egy kicsit arrább van valamerre. Veszem. Ne
Láthatatlan útjál el. Jó, az víz. Ja, és ezek a kettek folyton jönnek, jaj, de jó. Szállj ki. Még hosszabbre nem is állhattam volna, ez nem jó. Cat signals detected ahead, Pathfinder. Tudom, jövök őket kinyírni. Gyertek csak. Lesz. Cső. Ezt lefejeztem. Mi ez a kék videó? De jó. Hé! Fel le rólam te videó. Adjál már békén. Hé! Valaki oldas. Ja, ez fagyaszta. Most esett le. Chosen. No. Valamit jönünk rá? Egy kis élet, jaj, jó. Hol van az? Ott fut. Jó, meghalt. Jaj. És bioelektrik akármi. Jó élet nem kell. Szóval, hova megyek? Hát én mentem, megőrülök. Hol a toszban van ez a hely? Kb. harmadjára megyek át rajta. Ó, Istenem. Így kell beszállni a kocsiba. Jó, Istenem. Legbolondulok, nem létezik ez a akármi, amit keresek. Where can I get one of those resistance patches? Trade you a hustle. It's a Kari, and we don't just hand them out. I own mine, so I can share it. I owned mine, so I could keep it. Ah, itt jelez valamit. Itt rohadtul nincsen semmi. That cat camp needs a little spring cleaning. Itt semmi. És megint jönnek a kettek. Mondjuk erre jobban princsögött? Aha. Lópikulát keresek, olyan jó lenne tudni. Ezek a kettek megint itt vannak. Jó, látom. De most nem is printjog a printjogó. Nagyon öljük meg őket. Úristen, nem látok semmit. Gyere csak erre, az oldatos. Meg fogok dobani. Basszus. Kulcs, ez itt jó lesz, nem? Elbújtam. Jobb helyre jöttem. De kifogy a lőszerszor ebből. És ez meghalt? Állj már meg.
De szóval valahol erre prüntyögött a prüntyögő. Ez nem az, mert erre nem jelez semmit. Az lenne az? Aha. Azért nem találtam meg, jól elrejtették. Aha, ez az. Isten, egyet megtaláltam 100-ból. Vagy nem tudom mennyiből. Mi van? Ja. És akkor elraktam egy ilyen rudat. Aha. Lehet a rút táncolni. Na jó. Ott a kocsikám. Na, igen, na beizéltek. Szóval... Hova akarok most menni? Akkor menjünk ide. Én még nem is ettem meg a kajámat. Hogy csinálom ezt a gyorsátválltást? Nem mindegy, nem tudom. És itt. Nézzük meg ezt. Fiatcom terminal. Recording nav points for survey beacon placement. A trivial task. Wasn't trivial to this technician. Load his protocol. The job doesn't go unfinished. Egy kis nikkel. Ez kicsoda? Mi az a drónos küldi? 1, 2, 3, 4. Tere se voltunk még itt. Ez mi? Kis bacon szalonna? Nézzük meg. Akkor mozogat jelölni, ha? Nem jó, nem jöttem mi. 2 szikla között. Azon a hosszúban mondtam. Job started. Another step forward. Keep it up, Dad. Sam, what am I hearing? Technician Eric Camber's beacon protocols. They appear to include recorded motivational logs.
1/5. Békön szalonnázni. Ez mi? Nézzük már meg azt a minerált. Oda nem tudtunk még bemenni, amiről, hogy hívják, volt kérdőjel. Mi ez a kérdőjel? Hátam mögött. És mi van? Egyenesen. Shots per kb. Mit minerálkodjak? This area can be mined for resources. Tessék. You can extract minerals via your mining interface. Vannak ilyen akármik. 0 element. Still weirds me out to see the scourge like that. Should we check it out? Someone help! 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 Pathfinder, there is Nexus equipment nearby. De várja, valamit lő. Any hope this researcher is still alive? That outcome is unlikely. If exposed too long, pre-vault radiation would cause terminal health issues. Talán meg nem rég ott volt, ahogy hívják on. Pathfinder! Danny, was it? You're safe now. Remnants are horrible. I don't know how anyone gets anything done here. I'm done with that, but Eos won't beat me. I'm going into first contact. The Ket can't be worse. This time, I'm set for sure. New profile. Frontline fighter unlocked. Jó van. És meg vagy mentve amúgy? Ja, jó, elpárologtál. Akkor igen. Lőszerszar. Mit bányásszak még? Pathfinder, this area can be mined for resources. You can extract minerals via your mining interface. Jó. Én ide akarok eljutni. És ha minden igaz, erre van? Itt el rossz irányba jövök, mi? Jó, az csak még kicsit arrébb, jó. I'd like to see the rest of Aya one day. I don't like it. It's mostly bureaucrats. Can't be worse than some of the other places we're living. I'd rather have ice or sand through my crack. My sensors read a mineral not found in my database, Pathfinder. That's something we can scan for Chief Lucan? It would improve his geophysics VI considerably. Kis lítium. Ez még nemrég megsültünk a radioaktivitástól.
Itt csak ennyi volt a lényeg, az a kis bigyula. Hát így már amúgy voltam, nem? Gravity. Well. Wonder what's down there. Nem, hát hogy itt már voltam. Ráknak jöttem le ide. Holografik akármi. Ez mi volt? Tehát valami kocka. Tedd a tapad. I knew it was a long shot, but I still held hope she was alive. All we can do is turn this into Padromos, like she wanted. Ja, itt haltam meg. Ennyi maradt belőlük? Oh. Az szép. Well, that gets us a step closer. Aha, biztos. Megnyomkodtam ezt a bigyót. Kis polimer. Jaj, szakadék. Biztos jó, hogy ezt megnyomkodtam. Nincs erre semmi más. This could get ugly. Az mi? Ups, ez valami romboló. Basszus kulcs, de jó. Miért nem akarok lőni amúgy? Ez lehet, hogy semmi. És ez jön. Jajjaj. Tudom. Segítség. Ennyi meghal. Így. Ha nincsen érettségje, de... Basszus. Ez nagyon anyag. Visszament az életet. Állj már meg. Ugye meghalsz? Hála jóisten. Hát ez fajn. Ó, bakker. De imádom ezt. Ez a kedvencem. Ja, félrenyomtam. Interface failed, Pathfinder. Defense systems engaging. Nem az X-et akartam nyomni, nem nyomkodjunk meg, nem jönnek ilyen szarok. Hányom meg? Szóval.
Oda nem lett táncikáló figura? Lehet. Ilyen akármi. Ja. Táncikáló, bigyó... nem. A betű? Ja. A betű nem. Akkor olyan. Táncikáló figura nem. A betű? Ja. Ilyen bigyó, táncikáló figura, a betű. Egy ilyen. Táncikáló figura? Ja. You good at this? Ja, kénytelen vagyok. Remmant core shield generátor. Tékal. A high concentration of data here, Pathfinder. I recommend scanning. Igenis. Mit szkenneljek, hol? Ah. Remnants csőrre, research data. Ez itt már nem nyílik tovább. Tök jó az a hely. Research. Tetszik ez a közlekedési mód, tök jó. Ja. Hol a kijárat? Na, végre kis napsugár. Egy rakat küldi. Egy csomó ilyen bigyót nem csináltam itt meg. Még lehetne akkor gyors utazni. A hajónk. Fast travel. Ja. Ascent is go. Leaving Atmo. All clear. All systems green. Maggie. Ryder? Akkor semmi. I'll let you get back to it. I'll be here if you need me.
Jó. Mi van? Ja, erre akartam jönni. Még nyomkodom a röpködést. And you're sure you haven't seen it? Your remnant scrap is your business. Suit yourself. Joel will help you find it. Won't you, Joel? If I can borrow it for a sketch, consider it found. The Roka go to Kadara and recruit the desperate. I've heard a Roka recruiter weaving his magic. Even I was convinced. I'll see you later, Joel. Stay strong and clear. Mi van? Aya is a wonder rider, and the Angara are so interesting. I hope we make it back. I want to delve and explore and who knows what else. We'll be back. We need the Moshae if we're going to get into their vault. Oh, I'm definitely sticking around long enough for that. Thanks for chatting. We'll talk again later. You know it. Ja. Akkor húzzunk el az Angorára vissza. Még a hülye Nexusba is el kéne menni, Istenem. Ja. Állj meg. Nézzük már meg ezt az új galaxist. A lonely system. It's almost lost in the scourge. What else could be lost out there? I'm picking up something. Deploying probe. Detecting what's left of a ship. Kis roncsocskecska. Nézzük meg ezt. Semmi. Na.
Anomaly on sensors. Ez a viharocska? Probes launched. Anomaly found. Vihar. Volt benne 270 XP. Hát ez ennyi. Tale of Hope World. Olyan. De most nem az olyásra kell menni? Itt van a Havarl. Ja. Yes. Entering atmosphere. LZ in sight. Szóval... És hova kell menjek? De vajon melyik volt ez a... Hol volt a... hogy nem ide kell jöjjek, nem? Hol volt az a bolygó, amin laktak a többi anarok? Jó, ez nem az volt. Hülye vagyok, jó van, már tudom melyik. Elvileg. De kell Leaving jönni. a Varl. Bridge is yours, Pathfinder. All systems green. Ide kell jönni. Azt hiszem. Back towards Fold. Beginning approach.
orbit is steady. Ide kellett jönni a Voldra. Approaching the LZ. Jaj, ne, téve jöttem, nem ide akartam jönni. És hova szözbe akarok menni? Hello? Hello. Volt orbit is steady. Akkor nem tudom, hol voltak a... Ez miért nincs jelölve? Vagy ide kell menjek? Vagy a Nexusba is vissza kéne? Alja. Remélem ide akarok jönni. Az alja volt az a... Aha. Remélem, hogy ez az a hely. Ez az. Az alja, az a hely. Juhé! Mindig itt nem tudok csinálni semmit se. Már. Te vagy az alien. És nem ide kellett visszajöjjek, amúgy. Miért nem mehetek be sehová, szemétség? Betörök. Jó. Gonoszak. És mikor oldódik ez már fel ez a hely? Be akarok menni. Jaj. Welcome back. On behalf of Governor Shy, I offer gratitude for the aid you've given our people. Still won't let me back in the city, though. I don't have authorization, but I'm still your liaison. How may I help you, Pathfinder?
Thanks for your time, Enro. Of course. Pathfinder, did you make it to Herval? I found this Angaran helmet. Does it mean anything to you? This is a pre-Dark Age design. Do you see the black marks? The Scourge targeted this pilot's ship. Stars, it's perfectly preserved. I can almost imagine the pilot. He must have been so afraid. I've never seen one of these intact. Do you know how rare this is? I can't even begin to repay you. Why would the Scourge target that ship? It must have been a remnant vessel, or maybe there's remnant tech in the helmet itself. Can you imagine? Our ancestors using the remnant? I need to study this further to fully understand it. I'll let you know if I discover anything. You got it. Thank you, Pathfinder. You said the helmet was touched by the Scourge? What does that mean? I forget your people weren't around for that. When the Scourge appeared, it targeted remnant ships, broke down their technology. With the drive cores disabled... The ships crashed. But that may not be all. The Scourge leaves a mark on whatever it touches. If it touched this helmet, perhaps the pilot was the target. There may be remnant tech inside the helmet. Or in the pilot. Storms. I hadn't even thought of that. I should get moving. Come back soon. Jó, akkor visszasztok neki, jó ég. Azt hittem, majd itt végre bemehetek. Vajon melyik küldi után lehet bemenni végre? Hát akkor visszamászok a hajómra. Nyusz. Ja. És visszamegyek a Nexusba. Hello? Hello. Hol is a Nexus? Ott. Docking bay. Ja. Na szóval. Watch your tone. You saw what happened to the Krogan. But we need this equipment. Well, your incompetence isn't my problem. Just do your job. What do you want? Whatever's going on, it's not fair to take it out on me. Apologies, you're right. This is not your fault. He was pretty abusive towards you. Is that normal? Yes, he's horrible. Working with him is a total nightmare. Just last week, he tried to redirect some of the supplies we need to keep the stasis pods going.
Why? I have no idea. But if Kesh hadn't stepped in and threatened to airlock him, it would have been a disaster. He's always like that. Making bad decisions, driving the Krogan away, treating people like scum when no one's watching. Maybe there's something I can do. A man like that's bound to have some dirt. I wish Tan and Addison could see it. Things have gotten so bad that Kesh had to literally kick him out of engineering. How literal we talking here? Boot to ass. Oh, it was glorious. We need him gone, but as incompetent as Spender is at his job, he's insanely good at keeping it. Kesh can tell you more. Talk to Kesh about Spender. Okay. Betra? Ja, itt vagy, jó van. Pathfinder, thank you for arranging my access to the cultural center. There's so much to study here. It would take a lifetime. I'd enjoy that. All the reading. History, science, culture. Get some snacks, settle into that corner over there. No offense, but I'm starting with the Asari. Oh, sure. But when you get to Elcor Hamlet, I want to know. Pathfinder. Pathfinder. Veled kell beszéljek valamit a kulturális center. Liosjún. Hello again. Adieu. Thanks. Of course. The club. I'll look at the growth patterns. Nincs itt semmi érdekes. Mi? Mit researcholjak itt? Azt kikraftoltam, bármi is legyen. Lambs armor, akármi. Widow sniper rifle. Select slot. Lehet ilyet belerakni, aha. Pathfinder helmet, Pathfinder legs. Mi a select? Jó.
Hyper Guardian Arms. Hyper Enhanced Arms Chest. Ezt nem is lehet, hogy csak az egyestől lehet kezdeni. Mindegy. Akármiszt ki. Az a tuti. Na jó. Sure glad I went to school for this. Thanks for nothing, education. Speak the Protestors. Mi van? Ez nem itt van. Tekleból voltam? Ja. Ne beszéljünk az akárkivel. Na, fussunk már. Speak the... Szalárában. Á, mi folyik itt? Itt a sirakus. Seems quiet for now. Look, Jonesy. I know. This isn't what I signed up for either. Free our families! Free our families! Make them hear. Make them know. Make them És ezzel lehet beszélni? Hey, Pathfinder. Hello, sirakus. You're with the militia, right? What's going on in there? A crowd of people in hydroponics and they won't leave. They're disrupting operations. Might get nasty. Can you talk to them? Tell our leaders, wake the sleepers! Free our families! Hát itt vagyok már elében, nem bírok beljük mászni. Free our families! Jó, hagymába. Hey, what's going on? That's your new galaxy. Making speeches about some fresh start while your kids stay frozen. And it's all thanks to your Pathfinder. Excuse me? We've waited months for our families to come out of stasis. They should have gone to your outpost. But since you think research is so important, military personnel got bumped down the list. Like my clan brothers. All the reassignments mean they're in 10 different colony blocks now. And my mother just got caught in the middle. I founded the outpost. I didn't decide who would stay in stasis. You don't care that you've torn families apart? That's not what I said. Maybe you could still make this right. I just want Mom out of stasis. That's all anyone here wants. You do stasis revivals. You can tell our leaders you're opening those pods. Today. I authorize whole colony blocks or a few emergency revivals. I can't wake dozens of random people. We don't care whose finger pushes the button. If you can't, our leaders can. And if you tell them, they will. Okay, I'll talk to the leadership about what we can do. 14 months of promises. It's time for some results. We tried petitioning Addison. She ignored us. Screw her. Start with Kandros. He sent those 10 soldiers over there. Maybe he'll take us seriously. Make them hear. Make them know. Make them lead or make them go. Elmegyek vortexezni. You're back. People happen when you work at a bar. Got you there, Dutch. I'll have to get used to you too, I guess. Fine. You can be a regular. What's your name? Ryder. I'm Dutch. That's Anan over there. Be careful. The snark is strong with that one.
Mi az a snark? Mindegy. I'll be careful. I was being careful. Look where it got me. A station bartender with people offering help all the time. They just want free drinks. That too. You'd think people would reconsider picking on the guy making the drinks, but no. Speaking of, wanna try this one? I'm going to call it the Tall Moose. Miért a hülye Jill? Mit akarsz? So, Ryder, big news. I think I found my purpose in life. Oh yeah? What's that? Thrashing you at poker? Should I deal? Ryder, I can read Gil's vital signs and give you an advantage during the game if you like. Na, azért ne. Don't. Alright. You can deal first. Having fun? Getting my ass kicked is what I'm doing. Poker's lost me several friends over the years. The only one who still plays me is my buddy Jill. I know. Jill and Gil. The one you mentioned. Part of the initiative? Yep. Been awake since the start. Jill's a fertility expert. Heads the initiative CRC. My only real friend from back home. I bet 50. I call. The CRC? Colonial Repopulation Committee. She's always teasing that I'm making her job harder. Says if I'm not making babies, I'm part of the problem. We have that kind of relationship. Growing our numbers is paramount to our survival here. Sure, but that's Jill's purpose. I'm not just going to adopt it. See what I did there? I'm not just going to adopt it. I saw. You should meet her. You'll see. She's amazing. Another 100. I fold. Another one for me then. Well, that's that. You win. I've achieved my true purpose in life. What will I do now? Na jó. Húzz innen. Congratulations. Good game. You two. Jill predicted you'd be my downfall. Can't wait to tell her she was wrong. Another streak intact, I'll say. Ouch. Have fun. And thanks for the game. Halálizgi volt ez a game. Na, hál' Isten. Ez is megvan. Ez ki ez? Speak with Kandros, jó mindjárt. Mert eddig mi van? Ryder? Jó, semmi. Speak with Kandros, ja. Nyiki, nyimeki. Na gyerünk. Menjünk Kandros bácsihoz. Tudok itt venni valamit? Arms merchant. Does that mean you want a refund? Armor merchant. Hihihi. És ma veszek egy ilyet. Mi van? Confirm trade. Hogy? Te hogy adom el? Hű? De ugye nagyon húzzunk innen. Csá. Jó, hagyd menjek már. Na. Itt még milyen bót volt. Vehicle.
Agility mód. Hex. Ja. Agility mód. Jó, nem fogom festegetni. Nice to see you again. Ezek mik? Combat Power. Medigérekben Mode Slot Extension, Double Mode Extension. Tech Damage, akármi. Fluid Shots. Na jó. Nem érdekel. Operations. Array of hope for sleep-starved residents. Maintenance begins on malfunctioning sun lamps, causing unending daylight in some Nexus quarters. This is HNS. Na szóval, ez a Kandrosz. Így arra. Állj már meg! Glad to see you finally. I hear you've been busy out there. That's one word for it. If you need anything, come see me, even if it's just a vent. I need to talk to you about stasis revival and those protesters in hydroponics. I see. Maybe I should get the others for this. Protesters have seized hydroponics? They want their families out of stasis. The outpost on Eos disrupted the schedule. They're scattered across colony blocks. Dozens of people. The protesters want this fixed today. The realities of our position are... We can't wake those families. We don't have the resources, and there's nowhere to put them. We settled Eos. There's no space down there for a few extra... It's not that simple, Ryder. Everything Eos produces right now is accounted for. And if we send soldiers to a research outpost, there'll be trouble. What do you suggest? Leave the families in stasis where it's safe and get those protesters out of hydroponics. They seem sympathetic, but so did the exiles. We can't risk another revolt. Survival is more important than family reunions. What would you do with the protesters? I'd send in a squad and march them out. At gunpoint if we must. If they resist, a few might land in medbay, but it's better than losing hydroponics. Or the Nexus. Do you think these protests could turn violent? We're all pioneers. Even civilians are tough enough to start something. And interfering in hydroponics threatens our oxygen supply. They know that. These people aren't the enemy. We didn't come all this way to rip families apart. We'll manage the resource squeeze somehow. Your compassion is admirable, but... Guess we're all tightening our belts. You can run a stasis override command from operations. I hope the rest will be that easy. Secure message from intelligence. Requesting armor camp. Yes. Footage. Sleeping the outdoors the stasis reveals from Nexus operations. Mi van? Fenét nyomjak itt. Most hol van? Ja, itt fent. Állj már meg! Jaj, kussoljad, viszontlátálak. Okay, sending the override command. The stasis pods should start unlocking. You're really doing this?
I was at the protest in hydroponics. I thought we'd just get more excuses. But we already lost a year waiting for our families. I'm glad it's time. I know exactly what you're feeling. My family has suffered too. Then you know why this matters. My mom was scared something would go wrong and she'd be awake in stasis all that time. She isn't... It doesn't work like that, but I just want her out, so I know. Override complete. Stasis revival triggered on the Nexus. Vajaspa K, Griffith G, Hilkvist A, Demerchi P, Kozlov S. There! That's her! Why are you still here? Go be the face your mom wakes up to. I will. Thank you. Given new resource allocation, personnel in stasis on the Hyperion may now be required to wait longer. When it's time, you'll have a home to wake up to. I promise. Hello again, Pathfinder. How are we doing on the viability front? Struggling. Need I remind you that viability isn't abstract? It's lives, our foothold. Get out there, Ryder. Pathfind. We're dying. I have info on a specific sleeper I'd like brought out of cryo. Did you forget the stink that playing favorites has already caused? Look, you're the Pathfinder. If you've a request for your extended team, that's a request you can make. Access the sleeper records through Brekker's console. It's none of my business. Until you make it a problem for me. Understood? Hello again, Pathfinder. What's the deal with your assistant? He's a bit... Spender is an ass. That's one way of putting it. I'm aware that he holds certain prejudices, but so does Tan, and we've limited personnel to draw from. Get us more outposts, maybe that changes. Having people like him around doesn't do your department any favors. Personality problems are pretty far down my give-a-shit list. How has the Nexus reacted to the foothold I've established? We send them where you signal, because that's where the need is. There's no time for preference. Director Addison. Pathfinder. Vladimir Almam. Pathfinder, AVP leveling continues as per your directions. And of course, the interface remains accessible for any future adjustments. Sweet protocol and process. Now we're living. Why'd you join the initiative? I was a teacher. A good life. I could see the positives and negatives right through to the end. You did the math and it said come to Andromeda? No. I just didn't like being able to see the end. Here, I don't have a clue what tomorrow will bring. Feels more like living. Ja. Pathfinder? What's your take on the state of the initiative? Please consult the AVP interface. It has a thorough breakdown of your progress. And your personal opinion? Your progress thrills me. Make my job obsolete, Pathfinder. I dare you. I have a specific person I want brought out of cryo. Name and designation if available. That's it? You'll just do it? Nowhere in my job description does it say, argue with the Pathfinder. That said, I record all interactions. If something you ask for causes trouble, there will be no doubt that you're responsible. I heard that the chief engineer on EOS went back into cryo. There have been a few such requests. The first few months in Helios were disheartening. Now that Prodromos is on track, I want her redeployed. Chief Engineer Grace Lito, designation E97 Durango. Deployment will begin shortly. Is there anything else, Pathfinder? Why do some colonists have a number letter designation? All initiative members do.
In a CV file somewhere anyway. It isn't relevant when everyone is doing everything. I suppose it's like caring about a middle name. Do you not know yours? I wasn't aware I had one. You were in select company, even before you were made Pathfinder. Rider Pathfinder, specialist designation A03 Malapa. Something interesting? An A and low odds. Someone's an early adopter. I have a specific person I want brought out of cryo. Name and designation if available. Let's keep this between us. Here's the info. Deployment will begin shortly. Is there anything else, Pathfinder? Another time. Pathfinder. Jó, ez is megvan. Vissza kell menni a prodromoszra majd. Mi van itt? Mit nézzek itt? A collect reward. És van egy young science pods, military pods. Ugye. Ez is megvan. 500 kreditty. Ja, ki a bánatos összekkel még beszéljek itt? Nem itt. Mindegy, húzzunk innen. Na, fussunk már. Tennel nem kell beszélni. Guess this is your place now. Everything we achieve will be No, I am not. Congratulations are in order. Peaceful contact with the Angara. It's everything the initiative stands for. From what I've seen, we could spend years learning about their culture. I'm sure you have pleased our scientists to no end. This was a rare occurrence in the Milky Way. In the meantime, I am eager to forge diplomatic ties with the Angaran people. We need any allies we can get. Did you have some other business? That's all. Thanks for your time. I'm here to serve. Jó van. És akkor elvel beszéljek, mit akar ez? whole mood of the Nexus has changed since EOS. You really can feel it. New outpost, a Pathfinder's help, people waking up. It's a fresh start. Can't relax yet. The initiative still has a lot of promises to keep. And that's on us. But it's damn good to know we're on the right track. Opa. My team and I surveyed EOS thoroughly and even stopped the storms. The rest is up to the outpost, but the old threats are gone. Pathfinder, maybe you can clear this up. How can I help? My friend Jory was on EOS the first go-round, barely survived. Now they want him to go back. They're saying the conditions are improved, that it's safe now, is it? We'll be dealing with threats on EOS for a while. If you're still recovering from your experiences, best stay on Nexus. You see, Lana? I told you. Thank you, Pathfinder. I'll do that. Go cryo B-be.
Megnézzük, mi van a tesónkkal, éle még. És azzal a kiselvel, vagy keselvel, vagy kivel nem kell beszéljek? Azt tudom, hol lakik. Nem itt. Mi van? Nem. Oi, Pathfinder. Today has not been as intended for Prodromus was intercepted by those damned exiles. Scouts confirmed they've divvied the supplies up among their own outposts. I'll see what I can do about reclaiming them. That would be great. Thanks. Maybe when you come across them assholes, you can rectify all this. Jó, azt mindent megcsinálunk. Máshogy nem kell beszélni amúgy. Amúgy arra mi van? Ja, semmi. Back for a visit? Ja. De úgy lesz, hogy That's all, Harry. Thanks. I'll be here if you need me. Tessék, meg itt alszik, tök jó el van. Menjünk a habitationba. Állj már meg. Hol volt az a helyecske? Ja, itt egy liam. Ezzel beszéljünk meg. Pathfinder? Ne jó, semmi. Have to go now. See you later. Later. Ciao. Ryder, one of your father's memories is available. Let's see it. This memory is from when your parents returned to Earth after your mother was diagnosed with her disease. It's simple. We take Sam. Who? I named the AI, Simulated Adaptive Matrix. Sam. We use your research and interface Sam with an implant. My work on biotic implants was yielding results, but this... I don't know. What did the doctor say? Alec, What did he say? it's getting worse. There's your answer. This will work. Sam can fix you. Alec, I'm not some war you have to win. You're not an N7 anymore. That doesn't mean we... They kicked you out of the Alliance for this. We're talking about your life. Alec, did you ever consider that maybe it's my time to go? I'm human. We die. It happens. Ellen, please. Losing you is not an option. The kids aren't gonna lose their mother. God knows they never had a father. Then give them one. They just asked for a refund. So can this Sam talk yet? Hello, Ellen. Why did the tree go to the dentist? To get a root canal. Humor algorithms. I can't seem to get the hang of it. Or maybe it's the guy teaching them? That felt so real. Mom was right there. Alive. It was the first time I met Ellen. My education on human mortality began that day. Your mother seemed prepared to die. But Dad wasn't ready. Mom was just trying to prepare him. Even though all human beings one day expire.
Yeah, but when it's someone you love, it's not that cut and dry. I'm beginning to understand where your father's resolve came from. Private audio logs are now available in your father's quarters. I detect additional memories, but they are currently locked. They may yet hold answers. Okay, I'll keep working on it. That's all for now. Of course. Az is megvan. Na, ema meg. When studying an extinct race, it is important that our preconceptions and current knowledge not color the facts. We must look to the evidence itself. The Protheans constructed the Citadel and an incredible network of mass effect relays. This speaks to a culture of the highest order. Such a monumental race that was in harmony with its people, free of conflict and strife. Without the ability to study a living example, however, this can never be determined with 100% accuracy. Jó, ezt akartam megnyomni. Your father's personal logs. Give me that, Alec. We've heard enough of you talking. Right. So, here's the irony. My research on biotic implants and EZO caused this stupid disease. But maybe it'll save me, too. No maybe about it. Hey, this is my secret log. Anyway, the right type of implant, joined with the right type of AI, could actually bolster human physiology. Even as the disease is trying to kill me, the implant and Sam are counteracting it, keeping things balanced. Result? I get to hang around a little longer. Maybe collect on all those anniversary dinners this guy owes me. As a Quarian and historian, how do you view your people's reaction to the Geth? Well, we banned artificial intelligence, which was understandable, but that was taking a hammer to a rather delicate nail. Which was what? The very thing that sparked the revolt. The first Geth who asked us, Creator, does this unit have a soul? But how could it have a soul? Geth had no meaningful perceptions of the world or diversity of experiences we take for granted. Worse, the Geth saw us as the Creator. The revolt was inevitable. We were their superiors, and they resented it. Ryder, Barlabon says you're looking for me. It's not every day an XN7 looks for the Shadow Broker. Anything can be had, provided you can pay. Especially when the tech involves artificial intelligence. The Council will have specters all over my ass if they catch wind of this. Translation, I'll get you the code you want, but the price just doubled. If you try to renege, I've got people. People with guns. Jó, ennyi. Jaj, kell még itt valamit csináljak, vajon? Jaj. Hopp, vissza. Medical supplies. És ez hol van? He? Az már erre? Docking bay. Authorities continue work to establish contact with our Milky Way descendants. As of now, beacons confirming arrival in Helios remain unanswered. This is HNS.
Persze vissza kell menni a hajóra. És azt nem tudom, itt hol tudom megnézni, hogy mik vannak. Find all drones, plates, beacon, szalonna. You need to gather the necessary materials to craft a chest piece for your armor and research station. Az hol? Gather. Remnant data. Minerals. Arra vissza kell menni. Ez mi az, hogy take the Milky Way hopes back to the vortex? Anant Maria asked you to find ingredients for new drinks to give the... Ja. Most nincs egy fölküldése, vagy mi? Azt nem tudom, ez a chest piece, ez hol craftolom én ki? Mi van? Chest piece. He. A researchben, de... Mi van? Hidroponik. Kulturális szentőr. Na jó, nem érdekelnek, megyek a hajómba. Kész. Ja. Welcome back. Így lépek ki a galaximamból, jó. Jött valami e-mail. VM Spender. Ezzel a cache-sel nem beszélem, Istenem, nem tudom, hol van ez. Nem érdekel. You missed your appointment. Again. Uh-oh, someone's in trouble. És milyen csitin bigyót kell, vagy mi van? Nem értem, mi azt hisz, angarai gorilla. Nincs itt semmi. Code development. És néha is elég F-fel, jaj, de jó. Ó, bakker, ezt kell megcsinálni, jó. I had a good reason. Which was? When I remember it, I'll tell you. I don't think she would.
My reports from Ephra regarding Aksul are worrying. I don't understand how the Rokar manages to recruit so many. I'll see you later, Joel. Stay strong and clear. Jó. Azt hittem, mondom még valami érdekeset. Na, már mindjárt megfulladt szegény. Én nem is hova menjek. A Podromosz Mormuszra. Ja, menjünk oda. System, home of Eos and Prodromos. Descent is green. Coordinating. Path is calm. Ja. Szóval, na. Hadd menjek már. Level up. Talk to Orket, akárki. Az kicsoda. A William 84%. Miért van ez itt? Mi ez? Egy kis Nav report. points of lost supplies noted, Pathfinder. Not busting our tails on viability to let resources go so easy. Let's check it out. Te mit is árulsz? Egy kis ilyet. Jó az így. Te ki vagy? Pathfinder, Darket, Tervian. I understand I was pulled from cryo ahead of schedule. My family is grateful, but I consider it my debt. Everyone gets out eventually. That may be, but the least I can do is show you the benefit. I'm exo-studies now, but in a former life, let's say I knew tactics. If I supplied the Ket on this planet, I drifted in, and there's only so many gravitational paths. Here's some navs to check for anomalies. Good hunting, Pathfinder.
És veled még valamit kell beszéljek? My family thanks you, Pathfinder. Tell me about yourself. Darkit Trevian, W84 Crispin. Joined the initiative to be no one special, somewhere very special. Military family, as you probably suspected, but deeper. And I wanted to leave that life with as many lives as I could bring. I lost a brother before I woke, apparently. He was at site too. I'm sorry. Not as sorry as the Ket will be if they threaten us here. I didn't come here to look at death. I won't. Nope. Take care, Darkit. You too, Pathfinder. Szóval, mutatja a térképet? Nem best. Indicates a step in the tracked quest that is located somewhere of planet. Ja, jó. Ez ki a rák? Valakit ott meg kell menteni. Ó, Istenem. Mennyi minden van még itt, jó ég. Tényleg kéne jönni itt erre. Ami az ütmi. Ami a datát deliverelni kell oda. Hol van? Jó. Hoztam nekik datátot. Fantasztik. Na szóval. Ez mi jött erre? Szuper, rosszan lekóveli. Oké. Lekóvelezzük. És tudnám, hogy melyik a főküldi. Ugye az most én nem látom. Biztos hülye vagyok hozzája. Ja. Gyere, kicsi kocsi. Jönnek a rohadékok, de jó. Hol a hidacska? Главное, бешка визбоёй. Jaj, te hű. Na gyerünk. Hát akarok menni. Vagy mehetek gyorsan is. Wow. Nem esek le, de jó. Mondjad, mi? Nem mindegy. Na, tényleg kicsit gyorsabbak vagyunk így, hehe. Hol jöttek azok a rohadékok? Valamerre erre van. Ó, ez mi fék. The Scourge may have to stabilize this remnant site, Pathfinder. Szóval folyton visszatermelődnek ide. Mi volt?
Ez miért lőtt? Wow. Nem tudom, melyik ez tök kilőtte ezt. Tök jó. Enemies! Mi? Utóbbigatok hol? Nem érdekel. Nos, mi arra van? Mi van? Ez a túloldalon. Looks like we have some scavenger animals on our lost supply crates. The rapporteur will option investigate the other side. Jó. Most nem oda megyek. Tudok akarok menni oda. Ezzel amúgy mit csinálok? És ha ezt így kinyomom, akkor... Fingom sincs, mi van. Mindegy, fejlesztettünk, azt csű. Jó az. Nem ide kell, hogy jöjjek. Jó, a bánatos tozba kell, hogy jöjjek. Hogy megint oda le. The cat left their mark, but the buildings stand. That's a lesson. És mi az a sok karika? Nem tudom, minek jöttem ide. Nincs semmi se. Ránk jutok oda. És ez melyik karik az a lyukas? Jó, én nem értem mindent. Hajtsunk itt fel. És melyik jelölés az? Heads up. Looks like a Ket construct. Hol? More animals on our lost supply crates. Na itt találtam valamit, ami nem tudom mi. Még kell kis bugarinyó. Quick mess to clean up. Not getting any of the supplies back this way, though. Kis suplies. Hol van a suplies? Nyarad, itt hol? Pedig itt zizeg. Mi van te spektrális atmoszféra? Sam, are you sure about this? Yes, Pathfinder. The crates were opened using standard protocols. It's unlikely the local fauna could have accomplished this. They're bugs, Sam. They didn't do it. More data is required to be definitive, Pathfinder. You're a real machine sometimes, Sam. Addig belezünk egy kicsit. Hát. Van a másik. Lövjétek le akarom ütni. Akarok egy kis rovarbelet. Na. És van ilyen több hely. De szól jelzi. Jó, ott...
Investigate other sites. Ezt is itt meg kéne csinálni, hogy lehessen gyors utazni. Ez itt mi? Ja, bacon szalonna. Rovar belecske, nyom-nyom. Research station. Ja, dróntalálás. Most olyan vagyok hülye, vagy itt nincsen amúgy most, hogy hívják, fölküldi, vagy hülye vagyok? Amúgy miért nem tudok tovább menni a fölküldivel? Most ilyen gyűjtögetés van megint. És én vagyok a hülye. Hova rákba kéne amúgy menjek? Itt most nincs semmi. Optional. Állj már meg. Jó, akkor ússzál, mindegy. Report the wildlife. Optional. Investigate other sites. Na köszi, látod, te kellettél ide. Provarbél. Na, de már te elrontják. Szemetek. Rovarbérben akarok fürödni. Ez az. Hát ja. Ilyen szépen gyalogolok. És akkor Void-dal mit kell csinálni? Ezt ott én vagyok a hülye, nem értem. A Void ugye az a fagyos bolygó. Jós utazzunk már. És nincs kedvem mit gyűjtögetni. Ott a hajó. Cat bázis, na régen 3-as radiation volt. Nem tudom. Nagy cat... nem megy a... Aha. Nagy cat bázis. Hát fingom sincs. Itt valakit meg kéne menteni. Éjszakon. Elgondolom itt valahol. Lehet, hogy még nem fedeztem fel, nem? Cat bázis. Ja, mondjuk valahonnan jönnek ezek a kis szemetek. Hát, oda még akkor nem megyek. Tehát valakit meg kéne menteni, de most nem érdekel. Ott marad. Szállj ki a kocsiból. Megyünk a fagyos bolygóra. Ascent is go. Ja, persze, úgyis már itt is megcsináltam pár kis küldit. Most elég volt belőlük. Így a VB. Te milyen nyelven beszélsz? All systems green. Jött le velem? Jó, nem. Vagy de? Nem. Hol a ludas autom? Yeah. És mindig félre nyomogatok. Liam meg Jal. Na. És hozzuk a kis hülye pibit. Jó lesz. A Zyphon. Azt mondja, Zyphon. Neked valamit meg akarok nézni, hogy van elég vasam, vagy nincs elég vasam. Ennek a Liamnak kell valami cucc. De jó. Így. Development. Így chest. Nem. Research, azaz. És hol a rákban volt? Armor? Basszus, sosem találom. Ennek a kis nyomi Liamnak kell valami búbánat. Most azt nem írja ki külön, akkor mit kell? Ó, fene. Development.
Indian Maverick, Pathfinder, Indian Maverick, Pathfinder, Hungarian Gorilla, N7-es chest. Na jó. Mindegy. Úgy sincs hozzá vasam, tök I've mindegy. got enough people to patch up without Gil tripping over car. Not the backup I was hoping for. A viability már 84%. Anomaly mi? Muti. Milyen mália van? Hogy itt lesz megint mália? Ott van egy mália. Probes launched. I found something. Mit találtam? Mi ez? He? Jó, most skippelem. Az mi? Pitals. Arcturian friend on Eos has good instincts. Let's check it out. Két orbitál cocche. Debris. Gyanúsak. Jó, kiszedtük. Fánkert... Ja, igen. Ja, tényleg van még egy akkoriaja. Mert kell annak az embernek az akárhol. Itt összeszedtünk a Nexuson. Ja. Possible cat supplies, just like Dark had suggested. Viability növekedett. Jó, az is megvan. Na csá. Igen, nem iregettem amúgy. Voeld. Reportolda will supply loss and recovery. Jó. És azt nem értem, Voeld, de mi azt összes bánatot kell csinálni. Ja. Ilyen gonosz. De az a baj, hogy már voltam itt, és nem tudtam, hogy mi a szözt kell csinálni. Mindjárt megnézem. Hát, hogy csak simán vakegér voltam. Jó, skippeljük most. Megőrülök. Nem tudom, mit kell csinálni. Jó. Landing zone Voeld. Yes. Jó, visszük a zoknit, jaj. Mi van itt? Na, ne ugrálj már el, na végre. Ezt belerakom. De menő. De szorul nézünk ki, nem baj, jó az. Approaching the LZ. 3 nagy építmény, aha. Masszív csicském ez a bolygó. Szóval... Mátek... Szóval... Mi van? Jézusom. Scan mirrors, find outpost site, search for memory triggers, yeah. Search for memory triggers so that will unlock Sam's array. Mineral scannelés. Reach cat holding site. Van valami basic mining zone. Jó, ezek, hallod, ezeket, nem észlelem ezeket. Jó, nem fogom fel agyilag, aha. Kösz. Jó, ezt nem fogtam fel agyilag, ja. Menjünk előbb ide.
Most mi van? Ez kicsit érdekes volt. Jó van. Loadoutom jó, halálrafagyás nagyon jó. Húzzunk a francba. Gyere, numádka. Jaja. Jó, igen, temperature. Csűrös tempőr. Na várjál, merre vagy a karccal? Scan minerals. Meet the resistance on wall in the null system. Hé. De lehet, hogy halálra fagyok ott arra. Ez hol a rákban van? Joel, I tried that paste the Angara eat. Smelled great, but it was not delicious. And I find your food very bland. Belisaria Miseo, how will we ever get along? Yeah. That's what I get for trying to make conversation. Jaj, csúszok. Meg az a durva, hogy ezen a helyen vannak dinoszauruszok, ezen a jeges helyen. Pathfinder, I detect a cat camp ahead. Hüly, azt hiszem megtaláltuk. Az ön mit moonwalkingol? Az fáj, au, basszus, még valami jöjjön, létszi. Ne, basszus, kulcs. Megevett a kutyacica dínó. Nem történt semmi. Jaj. Ennyi megfőzzenek is izénte. Amikor visszametek. Mi van a közéjük, gázolok? Problem solved, nem? Most ilyen kis köcsög leszek. Így, menjél! Te vagy a Pathfinder? Megtaláld az utad? Jó kis lag. Catfinder. Ez még jó. Kapni neki? Még nem. Az nem jött seje. Csaj szép. Hehehe. Jó tudok csúszni, yeah. Hullavizsgálat. I've added the scan to my database. One more and I should be able to reverse the tracking signal. Mi, hogy csak mínusz 30 fok van. Tök jó. I'm reading a normal temperature range, Pathfinder. Pathfinder. Szóval elvileg arra megyünk. És nem azért ezt a bazilathegyet? Hogy? Szerintem nem is fog tudni felmenni, mert halálra fogunk fagyni. Tuti.
Pathfinder, I detect Ket among the salvage. A hülye kutyáit. Pusztul. Gyertek csak. Most egy állat vagyok. Így, szerintem kigyulladtam. Így, basszus. De mint egy kicsit gyorsabban nem. Így. Jól vagyok. Jó, azt hiszem itt leparkoljuk a kocsit. Kicsit kigyulladt. Nem baj. De nem az a baj, hogy a hegy tetején van, ott magasabb lesz a hidegség. Érted? És oda nem tudunk felmenni, mert megdöglünk. Kicsit kigyulladt szegény kocsim. Tök jól néz ki. De mindjárt meggyógyul. Ugye? Szegény kocsi. De azért még működik. Biztos lenne, hogy te kiolvadna alatta és beesne a vízbe. Látod, én bármit meg tudok csinálni, tök jó. Látod, milyen szépen ég? Amúgy mindjárt meggyógyul. Mert egy párszor már kigyulladt. Látod, mikor nem maradsz le? Azt szemetet látod annál váló némiképek tényleg a palácsokon. Miért szület? Jól vagyok. Egy kis vias, egy konzol. So there's a control center for Ket shuttles on Fold. This message contains a fragmented passcode. If we find more terminals, I can reassemble it. Ezek miért nem vesznek észre? Halott vagy? Ezek hülyék. Meet the resistance on wall in the null system. Jó. Nyomj, halálra vagyok. Nincs semmi érdekes. Jó. Na, már egész jól néz ki a kocsink, mert csak egy kicsit ég. Jó az. Majd meggyógyul. Na, mindegy. Jó az így. Kicsit szarul van szegény kocsi. Na, hogy lehet ezt megjavítani? Hát, hogy az kéne. De hogy hova akarok egyáltalán elmenni? Na. De nem hozza... Bezavar az a másik pont. Ugye milyen szépen ég. Na, látod, semmi baja. Ennyi. Life support restored. Itt vagyunk fönt, ja. Jó, de hova rákba megyek? I'm reading a severe temperature drop. Akkor megyek erre, mit tudom? Follow the lights, Ryder. Trust me. Oké, hát... The Nomad's got safeties if you drive off this mountain, right? Hát de a fényeket követem. Most nem azt követem? És itt magyarázik Jál. Jaj. Mi
ez? How long have the Angara been fighting the Ket? Nem, de Must feel like forever. Itt fénypászmákat követett. Jaj, visszajövök a hajómhoz? Ó, remek. Akkor nem erre kell jönni. Nem, én ez hülye vagyok. Kész. Hagyjutok el oda. És visszaállok ki. Kocsival megyek? Mégsem. Jó, szerintem azt így hagyjuk. Jó van, jól vagyok. Environmental temperatures are within acceptable limits. Jó, tudom, csak -52,53 Celsius fok van. Mász már föl, hát ez milyen ember? Nem bír fölmászni. Environment check. Temperatures are within acceptable parameters. Ez -52 fokban itt tökre el lennénk, ja. Hellóka! Resistance pilóta. Yeah. That's me. We're the team assigned to breach the facility with you. Hopefully rescue Moshae Sefa. I'm your pilot. The Ket facility is on the other side of the planet. Jó, repüljünk oda. Ja, gyerünk, let's go. No time to waste. You can fill me in on the shuttle. Okay, everybody in. Gyerünk. Ja, nem jó vagyunk így. So, no one has ever seen the inside of one of these places. Really? None who lived to tell. Prisoners who go in are never seen again. They have disappeared. Oh, mysterious. No one's escaped? Sure, we've liberated Ket work camps, but never these facilities. We lost so many fighters trying. The price was too high. I like to believe that the Ket take important Angara from here to their home cluster. What? As slaves? I guess. Death is better. A halál jobb. Ilyen slavery is death. Mindig van remény. Joel, we can't just give in to blanket despair. We gotta have hope. It's why they fight. It's why we're here. It's why we're excited to be part of this mission. We're here. And let's be quick, this storm's getting worse. Once we're through the shield, you take point, we'll look for Moshae Sefa. Let's just try to stay safe, okay? But Pathfinder, no one joins the Resistance to stay safe. Good luck. Radio me when you're ready to go. Ugye a térkép nem mindig mutatja jól a dolgokat, vagy csak túl van bonyolítva egy kicsit, vagy mi. Vagy valamikor többet is kijelöl, amikor csak egyet akarsz kijelölni. Neked nincs is semmi a kezedben, ember. Do we even know what kind of force we can expect? Not a clue. Stay close. Don't draw attention until we have to. They won't expect us to disable that shield. Might give us an edge. Our intel says there's a system node to hack on an interface point near here. Somewhere. Scales our top Ket hacker. Hopp, zizegek. Mi a tosz? Pont itt zizegtem. Megint. Valamit van, most ezt izéljen meg így. Megint zizegek. De nem látok semmit. A tosz. Ja. Csak kiszúrja a szemem, ja. Run Angaran Shield Disable program. Adding my process accelerator. Stand by. Continue to stand by.
Please don't embarrass me in front of our new friends. I have created a small hole in the shield. Look, it worked. Ennyi. We're not there yet, but we'll get there. De menő. Ó, cipikátok. My favorite. Na hát, gyerünk, Jar. Nyomod. Ez így lecsapott cső. Ennyi. Sam, by the time we leave, I want to know everything about this place. Yes, Pathfinder. All right, let's go. Owen, Skelv, you're on me. De menő. Na. Jó, hol menjek be? Na jó. Haha. He. Enter facility. Itt a ventilátorokon, aha. És gondolom másikat is meg kell néznie. Na, be tudsz ugrani? Ez az. Ja. Tök jó. Egy kis facilitja ez. Tényleg, hogy azt hogy hoztam ezt a... Ez nem arra az, amire gondoltam, mindegy. Ja, itt. Ez override pack. Na jó, mindegy. Sziasztok! Oh! Do you see this head? Yes, incredible. I can't believe I'm here. And I'll bet neither can these guys. Jó, mellé lövök. Jó, jöjj, kutya. Zino kutya. Keep up the pressure. Under the pressure. Azaz. Wait till I tell my brothers. Várj, itt valami támad. They'll be so proud. Jó, ott fent. Jó vagy, haver? Jó. Melyik onnan lőnek még? Nyomodom. Nem akarsz megpusztulni véletlenül, köszi. I've stared at the outsides of these places so many times. I can't believe we got in. Our people. Those things are here. Abandoned. From the prisoners. Do we have time to... Can we just look around? Hey, Sezik, find a cat called Soul. That Jó, goes away nézzek to meg the tőle. heart of this place. On it! Jó van, csináljatok. Itt körbenézzek meg egy picit. Jó. Jövök. That was exciting. What's our next move? Hát bemegyünk az ajtón. Mi lenne? He. Hát akkor itt állunk egy helyben. Jaj, beszéljek veled? Ja, jó. Commander hacked. Huddle up. If we were a surprise, I doubt we're one anymore. You have the best chance of finding Moshae Sefer. We'll attack head-on and provide a distraction. Good plan. This is going to be fun. Az biztos. This is the main entrance. We'll go this way. Gyerünk. Kick in the front door. Stay in radio contact. And good luck. Search for the Moshae. Can they cause enough trouble to keep the cat occupied? Count on it. Pathfinder, it seems the program I used to breach the shield could overload it and destroy this facility. However, the pulse would be lethal to Angaran physiology. That's not ideal. Let's call it a last resort. Hát gondolom, itt sokat enged a játék már, nem? Ja. Hehe. Search for Moshae. Right? Whoa. Sam, what is this? A decontamination protocol.
The chamber is sealed until the cycle runs its course. So, we're trapped. I hate that. Noted. Break the window? No, the seal is invulnerable. Decontamination? Is that weird to anyone else? Good question. Probably with a creepy answer. Germaphobes? Ja, az nem robbanós cucc, oké. Akkor is kitöröm az ablakot. Hihihi. Te most mit csinálsz? Semmit. Pathfinder, come in. How's it going? We're undetected, but from where we're hiding, we can see some of our people. We seem to be in a kill-only area. No more shy yet. Understood. We're just discussing our next move. We'll be in touch. Erre mi van? Ott van valaki. Let's get these guys without much of a ruckus. There aren't that many. A lehetetlen hülyeségével is lehetett neki nagyon. Széjjel szúrkál. Na. Kicsit szarul vagyunk, áll jó. Hehe. Jó hely. Itt nem volt egy kis életecske? Mindegy, minek az? Ez már ismert hulla volt, ezt már szkenneltük. The Mosha isn't here. We need... What? What is this? Mi a tosz? Fortunate welcome. Step forward. I am humbled before you. You who are the chosen. Chosen by the Archon. Chosen to be exalted. Chosen to be exalted. Jó, ezek nem normálisak? Oké. És mit keresnek ott az angoriák? Mi a fasz? What? Why aren't they resisting? Looks like some sort of ritual. The Angara seem entranced. I know the Moshai. She's not down there. But maybe in one of those pods. It's as good a lead as any. You wanted a distraction? We just set our plan on fire. Impossible! Archon. Explain. We've been breached. I will defend the temple. Wait. Is the Moshai among these? No. It awaits final exaltation. Then proceed immediately and bring it to me. Final exaltation? What's final? What are they doing? We have to save all the Angara. We're here. Let's do everything we can. Thank you. That wasn't the plan. Plans change. Come on, let's see where those pods go. That can't be right. She called them the Chosen. Chosen for what exactly? Joel, they can't have chosen to be here, can they? No, of course not. I don't know what's going on either. Whatever it is, we need to get the Moshai out of it. Hol ez a sok ajtó? Erre semmi. Megnézzünk a helyet. There
Resistance is enjoying the action. Itt körbe tudok menni, fantasztik. Come in, Pathfinder. Go ahead. We contacted Commander Dozil. More fighters are on their way. Send scientists too, and technicians. Let's gather all the intel we can. Will do. Joel, our objective is still the Moshai. Of course, but we can't waste this opportunity. Nem mindez a kutyacit a dinó. Szörnyeteg. Te kopjatok már rólam. De jó, mindjárt megdöglök. Bujján. Az gondot. A szemétláda, honnan jöttek a szemétünk? Gyágyá. Basszus, megdöglök. Jó, inkább dögöljünk meg, alig van életünk, jó? Így jó. Resume. Akkor jó irányba mentem. Hey, sume, resume. Kéne egy kis élet. Szépen, köszönöm. We could ask these guys for directions. Who's in? Phoebe? Hi, Mama. Végre. Most innen nem lepnek meg minket. Oké. Pathfinder, come in. You holding up? So far, we're beyond the main chamber now and continuing our infiltration. This place is crazy. Mi a szar ez? What are you seeing? It's like a church. So strange. We found a room of prisoners who were entranced or something. Couldn't convince them to evacuate, so we had to leave them behind. És lőszerszor. Jövök. Sam, any luck figuring out how this place works? Yes, Pathfinder. I am making progress, but the Angara have no intel on this facility. Should I prioritize differently? Are you in peril? Peril is par for the course, Sam. A jó nyomó, hogy zaválnak ezek a bánatok. De imádom, hogy megcsúcsálnak. Tiszta élvezet. This feels a little haphazard. The Moshai might not be in a pod. Let me search every crate. She's here somewhere. You're that sure of your intel? I am. At least I thought so. Anyway, it's all we have. Itt mennek a podok. Ez mi? Bármi is, ezt beszkenneltük. Ugorj fel szépen. Föl tudsz ugrani, azaz. Valami itt prüntjög. Hát, hogy arra kéne menni? De nézzük meg. Aha. Ha, jó helyen vagyok. Mit nézzek? Basszus. Jézusom, mennyi. Basszus. Who are they? Scan for the Moshai pod, oké. Jézusom, mennyi. Angaran male. Estimate 35. 191 centimeters. Scar tissue, lower right abdomen. It's not her. Mondom, az se az. None of these fit her description. Puric Prime. Rider, if you find a console, I will try to access it. Okay.
Várjál, itt printjögök. Ja, konzol megvan. Okay, Ket Terminal. Let's see what you've got hiding in here. Sam? Searching. The Chosen are locked by genetic information. Hurry, please. I am working at top velocity with an alien language and an alien technology, checking against Angaran databases. The Moshae was here, but her pod was pulled out of line moments ago. Uh-oh. Where to? Pods travel from here to rooms that encircle this core. Right then, let's go. Look at the Moshae's pod. Mosi. Annyi pod van itt, hogy... De nem tudom. Oh, loot. Mint kell. Hát akkor itt nincsen? És tökéletesen nem figyeltem, mit beszéltek. És ezek, amit ott azt csináljak? Vagy több ilyen hely van, és tovább kell menni. Hát akkor menjünk tovább, gondolom. Mert itt nincsen. Ja. Pathfinder, come in. Go ahead. Our reinforcements are arriving. We're doubling back to rendezvous. We have a lead on the Moshae. We think she's alive. Star strength. It's good news. We'll keep in touch. Menjünk akkor erre. Ja. Úristen, 1000 felé el lehet menni. Decontamination protocol. Get down. Sam, can you do anything about this yet? Working on it. Ott azt csinálnak ezek. Ez a Moshae, mi? A jó üdös franc. Ne, azokból lesz az a szörny. Basszus. Ne. Akiket eddig öldöstünk, azok a bazú nagyok. Basszus, kulcs. Átalakítják őket. Ja nem, ezért... Mi a franc? Basszus. Hát ez durva. Na, ők menjünk. Joel, he's shooting at us. Sorry, Joel. We'll get these Ked bastards, I Hogy ne öljük promise. meg? Hát át van már alakítva, te. Hát se tudja, hogy meg ki az. Couldn't have said it better myself. Miket tudnak ezek? Az nem tudom, miért hozzá. Hozzunk arra. Várjál, legyen a fejedet. What we just saw might be happening to the Moshae right now. Come on, guys, let's clear this place. Pick up the pace. Holdkoros francocska. Got him all. Oh. Okay, everyone good? Now, what the hell was all that? Okay, that was beyond messed up.
I've seen some serious crap, but this is straight up evil. Szegény Joel. Joel. The Moshai. I'll keep scanning for her. It looks like there are other rooms like this. We'd better find her fast. They are us. Yeah. How many have I killed? Not knowing. Right, I did not know. How can I help? What do you need? That is kind. I don't know. Well, then let's start by finding the Moshai. If anyone can figure out what this means for the Angara, I'm guessing it's her. You're probably right. Ryder! Joel, she's here! Hurry! Come on, come on! Ó, basszus, csak nagy átalakítsák őt is. Sam, get me into that room Initiating now! decontamination bypass hack. Na, sokat ér. Moshai safer. We're coming for you. Az a szemétlen megszakik. Szakadjuk meg az ammót elé. Fussál már. A szemét megszakik. Mi a fene? Hát nem így kell használni. Sam, what have you got? I was able to access the facility plans at the last terminal. A best guess would be the shuttle launch area above. Az a szemétlet a kinyírom. Amúgy ez mi a tosz? Semmi. Jó. Ott van lőszer, oké. Okay. Ott van egy kis élet, ott a távolban. There she is! I see her! They're getting ready to leave! Hang tight, Moshai Sefa! We're coming for you! Az ott fogva tartja. You will not take her! No, Jó. you will not take her! Bolyunk le szépen. Melyik honnan nőnek rá vissza? Ez mi a tosz ez a bigyó? Wow, de jó, elégek. Szerintem ez fáj. Igen. Resume. Nem is vagyok piromán. Á, dehogy. There she is! I see her! They're getting ready to leave! Hang tight, Moshai Sefa! We're coming for you! Jó, azt You will megérdezem. not take her! No, you will not take her! Kardinális, orbitális. Ez mi a tosz csinálja? Chosen, magadon Chosen. My own exaltation shields and protects me! You flawed ignorant! Ó, zakannak tetszik lenni. Ezt kapod. Ha, ez fáj nekem, aha. Ja, vannak ilyen orbiai. Protect the chosen one! Chosennek annyi lesz. Mindjárt. Kardinális tévedés, hehely, neked. Szed a szemét. És visszanevezte ezeket a orbokat, ha?
lenne, ha lőnék többet, nem csak lőszerszar. Azzal védi magát, ja. Hát ez egy kicsit fájdalmas, ja. Ez gondolom nem túl jó. És hogy ide seggedet nézem, John, ez hallod rámászott. Ha, én is. My power comes from the gift of the Archon. I will not yield. Vajjál meg szépen, kösz. Kis lőszerszor. Életre hagyjálunk, jó? Oké. Ez most hová lett? Megvan. Ezt élvezi? Aha, annyira nem. Hogy küldözgeti ezeket a gömböket. Így csak nagyon közel. Így ez a gömböcske. Még itt távolabb? Kéne több csicskás volt. Mi az, hogy mit tesz személy? Mindjárt meghal. A kardinálisan hülye. Na, hol a bogyog? Onnan is lőnek, eléggé zavaró. Lőszerszor. Milyen fogyodat le kéne szedni. Osztolj már meg! Ilyen fogyodat. Ha, ezt élvezte. Így nem ülök túl közel. És én visszanesztette a bogyóját, aha. Fí, itt van a segényem, ijjjj. Hol vagy? Itt lőttek, én is lövöm. Ilyen bogyóját elég gyönyörű. Úristen, hundzsál, ne. Hogy éleszkedett fel? Úristen, ilyen még nem volt. Basszus. Kereszt fölmászott itt a sejhajomba. Szegény dzsál, hogy élesztem fel? Ó, bakker. Ó, ne. Basszus. Gyorsan. Ez az élet, és lőszerszor. Bakker, így megdöblünk. Nem jó. Tölts magadra, te hülye. De kis... pont egy élet felé mentem, de én... Úristen. Így dzsát, hogy élesztem fel, bakker. Ez a szemétláda. Dzsál. Dzsálocska. Kell felélesztünk téged? Legjobb helyen haltál meg. Így. Isten megvan. Hál' Isten. Te szemétláda. Miért kinyírlak? Azért még beleesztek egy párat? Hehehe. Ja. Ja, innen meg kiszipkodtam a lőszert, aha. Innen is. Hehe. Hogy szénnégett a hullája.
Ott van lőszer. Nehogy már meghalljál. I gotcha. We're getting you out of here. No one has ever returned from behind Ket walls. And you'll be the first. Let's get out of here. I'm not the only one here. They took the entire cell. Vitals are bad. The immune system's been decimated. Ez még ilyen nem ismertem meg. Hajj már meg. It is meant for the Archon himself. Lőd le. She's coming with us. Wait. I want to know why the Archon. Arrogant simpletons. This is a gift. Who are you to deny it? You turn them into monsters that fight their own people. These Chosen join with us to become great beyond your ability to understand. Like them, I was once wretched, and the exalted DNA of our great Archon entwines with mine. I stand on the shoulders of his greatness, as they do, as one day, you will. Ez tényleg hisz benne? Ez tudjának elvették az agyát. Most nézem, milyen fejet vágok. Come close, Ashhole. We are stronger than you think, you arrogant jerk. Yep. Except greatness can't be engineered. Pathfinder, I am tracking multiple inbound Ket cruisers. You will all be exalted. Sam, is there an off switch to this horror palace? I've accessed the EM field. I can overload at your command. You promised you would get our people out. There's no time to open hundreds of pods, let alone help the Angara inside. Wait. Leave my sacred temple intact, and I will open the pods of the Chosen. Take them. Just leave this holy place standing. No. Even if I die here, this place must be destroyed. We can come back to destroy it. Let's free these here now. If your plan fails, the Ket will simply fill this place again. With respect, our compatriots are also here. Our fighters, our scientists, our strength. Ez így jó, tudtam, hogy lesz ilyen jó kis választás, mi? De szóval, de facilitty. Il save de Angara. Angaraiak megmentése, facilitty lerombolás. Na jó, legfeljebb megszívjuk. All right. Release the Angara below. Enact emergency shutdown. Release all the Chosen. Jal, have the Resistance free as many as they can before the Ket arrive. I will, and thank you. I thank you too. I see you begin to understand the gift that the Ket bring to all Andromeda. Not likely. Megmondtam, bocsi. She deserved much worse. We have Tudom, no volt elég time. rossz. Heading to the roof for extraction. Egyre ment a Chosen esélyével. Kiválasztott hülye. Na. And here comes the Ket. Guess they want their Moshai back. Let's go to most of the edge of the roof. Okay. I don't know how this is going to end. I will help. Come, Gyerünk. stand near me. No, Moshai. Save your strength. That's my decision to make. I'm moving forward. Follow me. Jó, basszus. Így, bakker. Meghaltam. Jaj.
Ezek mindig a hátam meg is ettenkednek. I don't know how this is going to end. I will help. Come, stand near me. Ja, hogy ő véd minket addig, ja jó. Jó, hogy That's my maradok. decision to make. Hogy világít a feje? Vagy böszmét kéne valahogy megölni. Azt ott. Oké. Csak az orrat gondolom lesz egy kicsit. No cat can stop us now. We defeated them here where they live. That's right. Ez az pusztuljatok. De te hülye, itt az a szüzbának. Jézus. Lúszer. Ott rakod valaki. Head for that platform! Yeah, good idea. Better position. Élet van ott, oké. Ott is van egy kis élet. Mosály. Get our people out, as many as you can, before reinforcements arrive. I will, but I think we should Világító is. Ennyi meg egy helyben. Whoa! Heads up! Nem azt... Hadd nézzem meg, hogy világít. Mindjárt nem itt nem hagyják. Meglőttek, basszus. 1 perc 28-ig kell kibírni. Hühely. Bár elmártok lopik lehetsen. Jó, basszus kulcs. Oké, ez kicsit szivacs. Állj meg szépen, köszi. Ez a 2 böszmél az baj lesz. Vagy csak egy van? Nem tudok, nem jönnek meg benne. Basszus, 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 basszus. They transform these guys too? Kéne kis lőszerszar amúgy. Not sure I want to bust into that factory. Á, basszus. Nem lesz lőszerem. Most van lesz, hogy összegyűjtöm. Egy egyébként. Pusztulj, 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 pusztulj. Pusztulj már meg. Tudj újra. Tudj, ne szűkolják, ne szűkolják. Ezt éreztem. Meghalt. Csak ez nem túl basszus. Come get us. We're ready for extraction. On our way. The storm's getting worse. We need to leave now. De nem tudok ennyire elpusztítani egyszerre, bakker. Húzódjon a francba. Joel, get her on the shuttle now. Resistance squad, come in. Here, we're making good time. Get your team out before the Ket arrive. Don't worry, we got this. I'm sorry we fought. What we saw will set our cause on fire. Yes. My broken heart can't even process it. Lexi, can you give us a minute? Sure thing. But go gentle. She's in a fragile state. Did she just call me frail? Fragile. Giles says you're a pathfinder from the Milky Way. Do you feel up for a talk? Ah, so now you value what I have to say. I feel for you, but I don't regret my decision.
then your sympathy is empty. So, the facility, what's the purpose of all that? They call it exaltation. They believe that those they exalt are given a great gift. Gift? They snatch us, defile and shatter us. All the ones we love. I can't. It's a complex genetic construct, an interchange of traits that the Ket use to advance their species. So they steal genes, but why? Reproduction. Domination, tyranny, annihilation. Yes, and yet, the Archon didn't take me to his ship to transform me. I hung immobile, tormented, never sleeping, brought to him on a whim. He showed me remnant tech, and beat me when I wouldn't speak. Oh no. Remnant, of course. He's obsessed. Like you are. Yes, Jarl told me. You rescued me hoping to get into Aya's vault. My people have traveled so far. We'll die without a place to settle. These remnant vaults may be the key. A key to help both our species prosper. I feel for your people in a way that you clearly do not for mine. But emotion must never get in the way of science. I'll take you. Thank you. Yes. Thank you, Moshe Sefer. I'm happy to answer any other questions for you, Pathfinder. Anytime. No, oké. Szél kérdezek. Return with the mosolyátó Aja. Jó, Ajára vissza kell menni. Cat Technology, Text, Courage, Cat, X, akármi. Just need to rest up a bit while I recover my strength. Tehát azt mondtad, hogy bármikor kérdezhetlek. Hát ez most mi? Nagyon szegényt hagyom. Ja, ezt hülyeség, már olvastam 1 milliószor. Micsoda station? Jaj, de hogy is hülye vagy. Nem. Ja, persze, a hajón vagyunk az orvosi laborban. Ja, jó. Ott van Liam, Drak, szemgolyó, Vektor. Szemgolyóval kell valamit majd beszéljek. Hello, Ryder. Hello. Exploring the exaltation facility brings a Salarian quote to mind. We uplifted desperate souls into weapons, and know not what we destroyed. That's a fair description of exaltation. I have changed since we linked, but I am still myself. Exaltation takes personhood and overwrites it, destroys it. I already understood that such destruction is wrong. Now, through you, I know why it is abhorrent. Mondj valami vicceset. How are those jokes coming, Sam? Why don't Threshermoors eat comedians? Because they taste funny. Fantasztik volt. Thanks, Sam. Nothing more. Istenem. Tovább bigyót nem lehet beszínezni. Mindegy, jó az úgy. E-mailem nem jött? Nem, megint röpködni akarok. Ez ki ez a Raelis? Ez ki? My name is Raelis, I serve the anger and resistance. Some of course codes have returned interesting information about the cat that my certain intro blah blah. Jó. Kalló.
Ez ki ez egy Jill? Jó, ez a Jill, biztos. Meteoralis on Wild, oké. Return with the Moshato Aja. Akkor aljára vissza kell menni, Wildre vissza kell menni. Jó. Klatyó. Ezek kolorákba beszélnek. Engedj. Callow, settle down. If this isn't a good reason to get excited. What's up? You guys aren't fighting, are you? Why would I fight with my best friend? Best friend? Oh, Callow. Callow's very excited about a report I received from EOS. It's good news. The radiation levels are steadily dropping. Your outpost Prodromos is really going to make it. When do you want to head back? We could go, but we need to balance our priorities. Why? Just saying, if I'd created a thriving community in a brand new galaxy, I'd want to visit. Just wait till they put in the beach and the water slide. Now you're just playing with me. So, radiation levels are down. More to explore? Yes, but there's been a rise in cat activity as well. Figures that we're not the only ones to benefit from the planet's improvement. Might be nice to see how it's doing. Almost like a vacation. Almost. Maybe we'll head back at some point. Well, you're the boss. Just say the word. Jó, majd úgyis visszamegyünk oda, úgyis vissza kell menni oda is. De nem most. Na. Én nem erre akarok jönni. Combat power damage. Zalkin 3. Ugyanek soha nem lesz módja. Mód. Oh. Így van. Assault Rifle Weight több plusz 4%. Recon Scope. Csak ne legyenek úgy túl nehezek. Jó, ezt is rárakom. Zalkin 3, Zalkin 2. Nem, azt nem akarom. De most nem raktam bele a módokat? He. De ki van pipálva és nem mutatja. Fő, mindegy. Jó így. Na, engedjél ki.
I only wish we could have saved more. És nem kell valamit beszéljek veletek? The hell you did? You can't just undo 10 hours of work. I had to. Your revamp risks power imbalance between decks, something we solved back home. It's twice as efficient, just because it doesn't match your sainted specs. And now it does. As you say, deal with it. Callow. I know, just please don't let this distract you. What can I do for you? I'll let you concentrate. You know where I'll be. The swelling has gone down significantly, and I seem to be able to talk normally again. Good. Keep me updated. And remember, cool food and liquid only. Nothing spicy. Thank you, Lexi. Is there something wrong? Did you hurt yourself? Oh, it's nothing. I'm just getting over some inflammation of the soft tissues of the mouth. It was dramatic, but ultimately non-threatening. What? Have you ever heard of the lick test? Back before scanners were portable, Earth scientists would employ this test in the field. They used it to tell rocks from fossils and get a basic idea of their mineral composition. Sounds stupid and kind of dangerous. A quick dab with the tongue. It was considered generally safe. On Earth. I was distracted and forgot it was a Helios rock. I do it unconsciously. When I was little, my father and I would go on expeditions. The lick test was a huge part of it. He made science fun for me. Your mother was something of a scientist, wasn't she? She specialized in biotics research. Got her start in medicine. I read all about her research, and your father's. AI and implants. They achieved so much in so little time. Sam is an astounding achievement. I left my parents back home. They told me they were proud of me, and then lived out their lives while I slept. We all knew that would happen. That we'd wake up and everything we knew would be gone. I knew it. Living through it is different. Thank you for the chat, Ryder. I appreciate it. Anytime. Jó, végre. Na. Itt van a dzsál. Hol vagy? Teklapban. Escape pod, az nem az. Ez az. Hol a teklap? Ellopták? Ja, itt van. Ó, nincsen hozzá ironom. Jó. 10 iron kell hozzá. Joel? Thank you for checking. But I'm all right. Don't know if I would be. I have to be. How else do we go on? You know? I may seem tough, but I have a good shoulder. That's kind. You're kind. I really miss my family at times like these. Are you close to your family? You talk about family a lot. Really? I guess it's just part of our culture. Our families are large, and we share our parents with the community. We all have many mothers. My family's small. And are you close? I was. Am. My mom and dad are dead. My brother's in a medically induced coma. I'm kind of an orphan at the moment. I'm sorry. Yeah, well,
This random collection of Tempest oddballs can feel like family sometimes. Yeah. I never really felt I had a purpose. But here, I do. What about the Resistance? My place in the Resistance is not what I'd like. But that kid on Aya looked up to you. Sure. But you are going to do something important, Ryder. I feel it. This is where I should be. I like having you around. Specifically you. Because of my skill and knowledge? Not really. Because you enjoy spending time with me as much as I do with you. You do? Yes. You're fascinating. And special. And strange. Oh, thanks. And I mean it. There's always more to say and to learn, isn't there? Can I ask you a few more questions? Of course. If I can answer them, I will. Did you always want to be a fighter? Did you study anything particular in school? No. I don't like to talk about it. But I'm not a fighter. Not really. The Ket occupation creates chaos. So our education is chaotic. I'm not really anything. But that's an excuse. The truth is, I don't know what I want. Yet. For my life. At my age. I hope being here will inspire me. Can you tell me about your family? Assuming you have one. Sit down. This will take time. Is someone bringing us snacks and drinks? Whoa, your family's that big? I have one true mother, Sahuna. And more than 5 additional mothers. And many, many, many siblings. And cousins. All raised together. Our families constantly change and evolve. Relationships come and they go. My father is gone, taken, or killed by the Ket. We never found his body. Mi az a kondorences? Részvétnyilvánítás. Csak nem tudok írni. I'm sorry about that, Jal. I understand. I just lost my dad. Something in common between aliens, then. We are fatherless, yet we fight on. Anything else you want to ask? Do Angara plan their futures? Do you dream about what you want to accomplish? You put plan and dream in the same question. Yeah. Oh, I see. You meant to do that. Angara thirst for now. We don't strive to make the future better. We strive because the present is lacking. És mi az ott hírösöd?
Strive maga törekedni. Well, enough about that. I'll see you later, Joel. Stay strong and clear. Ja, még többet akarok tudni róla. Yes? I'll see you later, Joel. Stay strong. Tudom, strong and megtisztem. Upszi, ezt nem akartam megnyomni, mindegy. Így. És nem tudom erről melyikre menjek vissza, az ajára. Jó, lehet már beszélni, hogy hívják el, aki az orvosi bigyónban. Biolab. They aren't just conquerors or slavers. The Ket turn everything you are to their advantage. Worst kind of enemy. The one that makes you fight your own people. That's what Joel faces every day, now that we know the truth. Friends, neighbors, all changed. And they're loyal to what changed them. You're pretty worked up about this. Kandros wants strategies for handling the Ket. I talked with Drac, putting ideas together. Expand our guerrilla tactics, get Angaran military advisors, research exaltation. Just, I don't know. Wish your dad could give me his take. If his experience fell through, he always had smarts to fall back on. And now, Nasira, your father, they always had a plan I could follow. Without one, it's too easy for people to get hurt. Like now. The Initiative's plans are shot, and people die because of it. We're facing challenges we could never have prepared for. At least now we can prepare to fight the Ket. Sarissa will have a strategy. Just need to find her and the other Asari. It'll be good to have certainty again. Jó, ezt megbeszéltük be. Döglött bogarak. Majd merre van itt az orvosi szoba bigyó? Biolab, Techlab, Escape Pods, Bridge, Airlock, Engineering, Cargo Bay, Armory, Storage, Crew Quarters, akármi, Med Bay. Az alsó szinten van. Megnézem, hogy nem lehet esetleg beszélni ezzel a nénivel, hát ha jobban van. Lehet, hogy csak akkor lehet vele beszélni, ha már rajta vagyunk az aján. Ajabolygó. Ez a kafeteria. Fürdőszoba. Medbay. Na. Lehet már veled beszélni? Jó, bocsi. Pihenj. Akkor majd később beszélünk. Jó, itt más nem akartam. Akkor gondolom az ajára visszavisszük. Old orbit is steady. Most vagyunk a Voelden, aha. Hol az aja? Itt.
Trial of Hope. Ja. Yay, the lucky guy. Hello. Lebuktál, jaj. Na, erre becsuktam a... a Twitch appot, de mi vagyok. Stars and skies light our way. Stars and skies light our way. De jó, She köszönöm knows is. how to play a crowd. Köszönöm a subscribe-ot. Welcome home. I never thought I'd see it again. Without the Resistance and the Pathfinder, I wouldn't be here. Köszi a második hónapost. Without the Resistance and the Pathfinder wouldn't be here. This was a group effort. We made a Jól good vagyok, team. köszi te. Veled mi az újság? We freed more than just the Moshai. And the Pathfinder killed a Ket leader. We have a lot to celebrate. I promised to lead the Pathfinder to Aya's vault. Nem kell russolni azért. You're still recovering. Take your time. I'm not going anywhere. Not without our help. I'll prepare the vault for your arrival. A shuttle will bring you to me when it's ready. Thank you, Moshai. We've been alone against the Ket for too long. You've proven it doesn't have to be that way. It's time we discussed an alliance between our people. Az melyik? It's time to discuss an alliance between our people. Biztos jó ötlet. We're happy to make room for you on the Nexus. We'll provide an embassy here as well. Our city is open to you. Join us. Oké, joinolok. Végre benéztetek a többi Well done, helybe. Joel. Report for reassignment. I need to stay with the Pathfinder. Milyen, hogy Efra hívása? Jal has already become a valued member of my crew. Of course he has. I see the benefit. Request granted. I'll need to file a mission report. Don't leave Aya without me. Na, most hova raktak el? Take the shuttle to Aya volt. Most bemehetek bárhová végre? Vagy nem? Be akarok menni valahova? Ide. Nem mondod, bemehetek. Wow. Végre. Szia, öröcske. De jó, beengedtek most már mindenhol. Simi. De jó. Szuper. Hadd menjek már be, de mi van itt? Wow. Hopp. Igenis. Mit kéne? Ja, ugye ezt. Ja. Jó, ezt beszkenneltük. Fantasztik. Ez mi ez? Holographic Message Terminal. Ez ennyire szép, hogy így nézed. Egy kicsit penészes a fejed. Ez nem valami hirdető oszlop. Ez mi?
De jó, hogy bejöhetek mindenhová. Széjjel szkennelek mindent. Itt egy bogyó. De jó. Ide... Na. Tök jó. Ez itt mit csinál? Ez mi ez? Ó, de királyba jöhetek ide. De jó. Hát de rohadt jól néz ki. Wow. Nem lehet távcsövelni? Akkor mire való ez az izé? De jó. Nem lehet itt leugrani? Haha, lefényképezzük. De jó. Ez mi ez? Ez mi ez? Fast Travel Station. Marketplace. Mit lehet itt venni? Ó, ott megy egy hajó. Na mi jó tisztok. Hát ez rohadt jó. Ott egy vetra. Na hát így beszéljen hozzád az ember, te. Arbi... Mi? Ki? Igen? Arbiter Renov. Hát ez a Renov. I never thought I'd see the Moshy again, least of all thanks to you. Welcome to the marketplace. I am Arbiter Renov. I enforce correct conduct between merchants and customers, resolving any disputes. Persze, tudok írni akarok. As the first outsider to enter the city, you are ignorant of our laws. We should change that. Most éppen az app egy kicsit meg van zakkanva. Így. Tessék. Who decides what happens to people who break the law? It depends on the grievance. I settle minor offenses right here. More serious ones require a tribunal. Látod, tudok írni. Látod, milyen szépet írtam. Trade laws. Where I'm from, the biggest trade law is don't cheat. Is it different here? I suspect we define cheating differently. What is unfair changes based on perspective. I don't want to cause any trouble. How do I learn your laws? I'll transmit a full readout. Familiarize yourself with the contents. Personal responsibility is a core foundation of our society. We expect it from everyone. Understood. Please visit my colleagues in the Governor's office and the Resistance headquarters. They'll teach you about our culture and what it means to walk freely among us. Your understanding is critical. It would be unfortunate if you accidentally violated our laws. Speak the Arbiter Umda, speak the Arbiter Vraken. Egy merchant. Holographic message terminal. Muti a térképet? De az még mindig valami le van zárva előlem. Mi az ott? Direkt elzárják az érdekes helyeket. Itt van a vetra. Doing okay? Who knew saving a respected member of Angaran society would open so many doors? I've been talking to some of their traders, seeing if we can work things out. Invest in your personal protection. Shield yourself.
I know you like looking for the advantage, but we need to earn their trust first. Don't bargain too hard. You're the boss. Vagy. Xon Ingil. Te ki vagy? I'm not selling to aliens. Na, oké. Nem is akartam tőled venni semmit. New clientele is always welcome here. Have a look. I'm sure you'll find something to your taste. Can't hurt to be prepared. Maybe you've got something I'm looking for. If I don't today, I will tomorrow. Mik vannak itt nálad? Művők Ambusher Armor 3. Ambusher. Hű, de szép. Na, menj már vissza oda. Úgy. Hát ez közde nem kell. De rohadt jó az a hely. Tök jó. Citizens Forum. Exaltation is just another word for how the kid kill us. And if you're wrong? If we've been killing for them without realizing it? I saw a cat up close when they attacked. It was nothing like our people. I've seen different types of Ked. They could be exalting multiple species. Anything they transform is an abomination. We have to destroy the creatures. Thank you for that. Insight, Pathfinder. The issue facing us is complex. Come, my friends. Deliberate with me. Kiformoltuk magunkat. Remek, mi van erre? Vannak itt már jó hangulata. Én nem az belőle. Egy kortyot, na. Smucig. De tavetán. Ez mi? De jó. Kihallgatjuk őket. Erre mi van? Te jó ég. Jól el lehet tévedni itt. Tök jó. Itt esküszöm kiugranék. Tök jó. Azok ott mik arra? Vihar? Júj. Jön valami vihar. Ez valami bulizda? Júj, nézzük meg. Nem itt szól a zene? Ez mit csinál? Ja, bizurgálja a gazt. Jaj. Mi van 15 pontom? Cryo Beam. Ez a fogyasztásos. Taktikális kloáka. Csak abba kéne 9 point a tech részbe. Invázió. Ez az inváziós izé nem jött be. Bár elég poén. Mindegy, adunk neki még egy esélyt. Hehehe. De jó. Richard Spade Outbreak. Tetszik azok a bogyók oda rámásznak. Ismeretlen. Investigate Remman Technology to unlock this skill. Sok vév is tök király. Team Support. Ja, taktikális kloáka.
Hát el van a bázis ott egymagában, még nem mentem vissza. Tetszik az elnevezés, mi? Duration. Recharge speed. Damage bonus. Ó, van itt valami finomságosság. A taktikális kloákát ki kell próbáljuk. Így. Például sok vév is tök jó. Mindenki fogjuk próbálni. Így. Guardian Defender unlocked. The Sentinel profile is not at rank. Jó, biztos, pár. Jó van. Jó, minden kinyílt. Neki hány pontja van? 9. Lehetséges, hogy mindenkinek 9 van, nem neki 10. Energy Drain Avengers. Legyél Infiltratitor. Combat passzív. Rebel Soldier. Kataratatator. Energy Drain. Az is tök menő. Effectiveness. Sticky Grenade. Rebel Soldier. Energy Drain. Resilience cince. 4 point. Jó. Max Shields. 15 Shield Regeneration, 10% Health, Shield Regeneration, Delayed Deduction. Még kivé... Mi? Milyen kloáka? Na jó, menjél csak. Fast Defensive. Strong Defensive. Legyél Strong. Na jó, van rendben. Te kis infiltratitor az. Vektornak mi legyen? Power Armor, konzolkívesebb, Turbocharge. Legyen ez. Valami smugglerizé, extra capacitors. Még van 3 pontja. De mi a bánat az infiller? Az az egyik képesség amúgy? Hol van az? Mit tudom én? Singularity. Hol az az... Ja, keresgélhetem, jó? Akkor hagyjál békába. Na. Charge Nova Shield Boost. Legyen az. Ups, mellé nyomkodás. Damage Force. Radius. Nagyon érdekel ez legyen. De az miért jó? Napa. Jaj, Drak, neked veled mi legyen? Blood Rage. Fury. Drak regenerates health faster while in Blood Rage. Regeneration 150%, mondjuk az nem rossz. Movement speed plusz 20%, plusz 3% milli damage. Nem legyen ez. Incinerare hirite. Radius. Damage. Ja, 2 ponton maradt, jó. Jó.
Mennyi pontod van? 8. Tök jó, hogy elröpködnek. Invázió. Dualista. Nem survivalista leszel. Neked van 9. Jó, legyen ez. Túltöltés. 1 pontod maradt, hajadra kelhetett pá. Na. Tényleg az inventoryban mi van itt? Pisztolymódok. Pisztolyszkóp, light, míle. De az megnöveli a súlyt. Na jó. Nézzünk körbe karikába. Ide is ből lehet menni. Repository history. Itt a Tibi. They've got amazing RenTech research going on here. No. You know, the more I interact with the Angara, the more I feel for them. Especially with what we know about exaltation. I can't imagine. The Angara are resilient. Learning what the Ket are doing will give them new purpose. Well, I'm determined to help them. We need to make things right. Anonymous csírelő. Köszönöm szépen a 100 bitet. Lebuktál. Lebuktál. 100-at csíreltél. Ez ki ez? Eli. I've heard so much about you. Is it true you entered a vault on Eos? Sure is. Amazing. I would have liked to see that. Are you a relic hunter like Avela? Actually, I started as an engineer. The Moshai requested my help cracking encryption on a remnant ship she found. Eventually, that led me to the repository. I've been handling data encryption here ever since. I take it you help run this place. Nalan and I are Avela's assistants. It's been strange getting used to that. Why? Avela's much younger than the previous curator. She has a lot more energy. Sometimes I have to remind her to take a break. She's too passionate for her own good. I'll let you get back to it. That's a joke. Did you look at the internal structure? I couldn't even get it open. It locked me out. So I was right. It is remnant. Nalon. Oh, you're here. Welcome to my favorite place in the galaxy. Hát itt vagyok most, miért? Mit néz így? Akkor is azzal beszélek előbb. Oh, it's you. I watched you land. Hope you're not calling me it anymore. You heard that. I apologize. I was ignorant. What's your job around here? Aelin and I help Avela with her studies. I specialize in restoration. So you make relics look new. New as I can. I'm not a miracle worker, no matter what Avela says. She'll praise Ellen and I to anyone who will listen. Never had a supervisor like that before. I'll leave you to it. Ez miért elég hülyém? Pavoa, I'm glad they finally let you into the city. You deserve it. This is Aya's Cultural Museum and History Archive. It's small, but you've already made it brighter. Pathfinder, I've been studying the helmet you found, and it's got me thinking. If it wasn't for you, we wouldn't even know that helmet existed. What if that's not all we're missing? There could be a wealth of history just out of our reach. So, I'm requesting your help again. I can't agree without knowing what you want from me. Of course, that's only fair. I've led digs on every Angaran homeworld, but there are places I've missed, areas only a Pathfinder could go. There could be relics sitting untouched for centuries because no one could reach them. What I ask is this. If you ever find yourself in an area like that, you keep an eye out for artifacts. That's it? That's it. Keep me in mind as you explore, and bring me anything of interest. It'd help if I knew where to look.
Any planet could contain something of potential value. My people traveled far. I know that doesn't answer your question, but just keep your eyes open for me. A few hidden relics coming up. I don't know what I'd do without you. I'll be here if you find anything. Good luck. This is quite a place. It feels like home to me. Sometimes I think I should move in here. But it's got a long way to go. Someday we'll fill it with relics of the past, each one telling a story. And my people will come here to learn. And to remember. You'll get there. With enough hard work, yes. I'll come back when I have something. Stars guide your travels. Jó, találgatunk neked mindent. A Worlden, pont azon, nem mindegy. Take the shuttle, jó, mindjárt shuttlezök. Ez mi a bigyó? Hát valami sisakszerű izé. Úgy hol a rákban vagyok? Jé. Ajtó. Tégdesen, igen. Jó, majd mindjárt. Bejárom az egész helyet. De tavetán, ott voltam, itt volt a Marketplace. Speak the Arbiter Undal. Jó, ugye még úgy látszik, hogy jutottam el erre a részre. Ami fingom sincs, merre van? Ez mi? A dunsztom sincs, hogy merre megyek. Hihi. De rohadt jól néz ki ez a vízesés is. Te mit mutogatsz? Fast Travel Station. Fast Travel Unlocked. És akkor az hogy működik? B pont. Mindegy, hagyjuk, majd oda találok egyszer csak. Erre mi van? Distance Headquarters. Tök jó, el lehet menni mindenfelé. Arbiter Vragen, veled kell beszéljek? Aha. Heard you were coming. I prepared a data pad on our laws regarding war. Learn them. Ennyi. Jó. Akkor elmegyek erre. A roske, az ki? Hi, mézizegek. Ja, hogy ezt? Jó. Itt van, hogy átalakítják őket, mi? Ki ez a roske? Move Team Veon to replace them? No, 69 is still unstable. They'll be out of food in 2 days. Out of ammo in 3. They have to fall back. Sounds like you've got trouble. Too many kit, not enough resistance. Have a team that's been in the field for 6 months without resupply. They won't come in. Say they're close to taking down a kit outpost, but I don't know. If they could do it alone, they would have by now. Send reinforcements. Hitting the enemy in one place leaves us vulnerable elsewhere. But you're right. This is the hardest part of my job. Thank you for the advice, Pathfinder. Ez ki ez? Itt van Evro. I expect you to take good care of Joel out there. I will. I'm sure he'll return the favor. Don't worry about him. You saved the Moshai.
That earned his loyalty. Still wrapping my head around what you found at the Ket facility. That exaltation. The more we understand the Ket, the easier it'll be to hurt them. The more I know, the more I want to hurt them. What do you need? You've been fighting Ket a long time. Any advice? Your war's different from ours. It's still a war, and we're not prepared for it. Wouldn't matter if you were. The Ket aren't a conventional enemy. Any idea where they came from? A homeworld somewhere? Each of our colonies heard a different story. I doubt any were true. They came from far away. That's all we know. Ever tried following a Ket ship to see where it goes? Of course we did. Wherever home is, they don't visit. Do the Ket have a favorite strategy? Something we can exploit? They switch tactics constantly, almost capricious about it. Makes them unpredictable. They must have some weakness. They're vulnerable to brute force. That's enough. The Ket aren't mindless monsters. They must care about something. Slaves, resources, power. Same as any conqueror. You didn't see the exaltation process. Treat it like religion. They convert us against our will. That's not religion, it's genocide. Every culture has its purpose. Theirs is to take whatever they want. There's no official Angaran military? Just the Resistance? Lost our fleets and armies decades ago. Ket mostly. The rest fell to internal strife. We kept fighting, but our civilians were disorganized. Poorly supplied, leaderless. Decades of aimless defiance got us nowhere. I had to make the Resistance real. How is the Resistance organized? Loosely, we operate in cells. Independent strike teams have better odds. If the Ket capture a cell, it doesn't compromise the rest. How'd you wind up in charge? Nothing to lose. My family was rounded up into a Ket slave camp. Last contact I had with any of them was 10 years ago. They could still be alive. Didn't figure you for an optimist. What success have you had against the Ket? Enemy casualties are up 600% in 3 years. But that's just a number. Every time we destroy a facility, take out a warship, we give our people hope. And you're not fighting alone anymore. We'll see. I've seen armed people in uniform. They're not Resistance? Aya police. Purely ornamental. Gives us the appearance of civilization. You don't think they're necessary? If things go bad, the Resistance will handle it. That's up to the governor, isn't it? What do you think of your governor? She governs Aya, not the Resistance. Way to avoid the question. Is there history between you? I can always count on Paran to offer a spirited argument. You respect her. She holds her own. Not many do. I hope the initiative is making a good impression. The initiative. Sounds so unthreatening, like a city planner meeting. That's kind of what it's meant to be. City planners don't walk around in battle armor with rifles on their shoulder. Depends on the city. My point is, we traveled through dark space to build something here. That's what invaders always say. At first. We're not invaders. Of course. What's your story, Ephra? You're not getting my personnel file. I'd just like to know who I'm working with. You want to know what it's like being me? I wake up every morning to fight a war. I send people to kill and die. If I'm lucky, there are more dead Ket than Resistance when I go to sleep. That's a hell of a burden. Enough personal discussion. I'll let you get back to it. Good. Ez is meg van beszélve.
Innen jöttem, jó. És hova akarok menni? Oda. És itt hogy lehet fast travelelni? Jó, itt van ilyen nyilacska, aha. Jó. Jó, és akkor innen valamerre föl kell menni. Vagy erre itt fel? Így. Tudja ez? Governors Office. Arbiter. Omdál. Lehet kell beszéljek. Enroborszán. Nem, de kezdjük veled. Arbiter Renav told me to expect you. I prepared a datapad detailing our laws. Read it fully. Ja, elolvastam. Egy másodperc alatt. Enroborszán. Bosszán. Na, nem működik. Akkor. Várja, ja, megvan. Nem. Nem már. Nem adja be mindig. Na végre. Pathfinder, as you can imagine, your arrival raised concerns from Aya's people. I thought I'd proven they have nothing to worry about. You are one person. They want the Nexus to hear our voices. We've set up terminals in the city so people can leave messages for your people on the Nexus. I'd appreciate if you take a look and forward their communications to your people. Milyen leveleket kell gyűjtögetnem? Mi az ez? Erre mi van? Semmi. A Marketplace. Megyünk a Ajának a sutléjéba. Ó, itt mi folyik? El vannak. Mondjuk tudni, nem erre kell menni. Na mindegy. Akkor gyors utazzunk oda. És ez hova sutlézik? I haven't brought anyone here in over 20 years. There's always been an active display for Aya, but we could never affect it. Let's see what we can do. Sam? Yes, this is new. Is it similar to the vault on Eos? Tell me, what are you seeing?
think what we need to figure out is what's different. Tell me, what do you see? The vaults. They're a network, as you discovered. However... They're not connected to each other, but to this place. This image was on a relic the Archon showed me. He called it Meridian. And it looks like Aya's vault is the only one that's fully connected to it. And it's terraforming, doing what it was meant to do. The vault on Eos is also present, but changed. Our interfacing with it has affected its connection. What do you think, Professor? I think that Meridian is the control center for all the vaults. Thank you. This is unbelievable. If we can get to Meridian, maybe we can turn everything on from there. Make Helios live. Wait, Ryder. The Archon knows where it is. He's already been there. What? Where? Meridian? Of course. That's why he tortured me. He thought I could help him use it. Because he can't. Meridian is my people's best chance for survival. We have to take it from him. Agreed. Such power in the hands of such evil could mean the end of your people, and mine. The Archon is a menace, and I've had it with being lorded over. You're going to need that relic I saw. The Resistance might have intel on the whereabouts of Archon's ship. I'll talk to Ephra and secure his full cooperation. Meet me there. Mit Efra, de Resistance HQ. Oh, előbb voltam ott. Jaj, most mehetek vissza a H-nak a Q-jába. Előbb voltam a HQ-ban amúgy. És mehetek vissza a H-nak a Q-jába. I deserve to be told. You had no right to keep it secret from me. It's an ongoing investigation. I meant no disrespect. Did Jal know? Of course not. Neither did the human. I could have kept Sam to myself, you know. This is different. Not your business. It is now. We need to find the Ket command ship. Tell her the truth about my capture. Moshai, please. It may be our only route to the Archon. One of my men helped the Ket take her. A resistance commander named Venturev. The Archon wanted her knowledge of Remnant tech. But why would Ven betray her? I don't know. That's why I kept it quiet. I'm working to capture him, make him answer for what he did. You know where he is? Kadar report. My contacts are hunting him. Contacts? You can't trust anyone there. They deserted our cause, our people. And now they're ruled by exiles from your galaxy. Ven may know how to find the Archon and his ship. We can't leave this to a pack of renegades and outlaws. I'm a little new to the galaxy. Where did Ven go exactly? Kadara Port is a trading outpost. We abandoned it when the Ket invaded. Some of us went back. Deserters, scavengers. They don't support Aya. How did exiles from the Nexus wind up there? Bad luck for everyone. I need the relic that leads to Meridian, and I can handle my people. Let me do this. I don't like it.
I don't care. The Pathfinder is right. I'll transmit my files on Kadara port to your ship. Our traitor could have useful information. We need him alive. That's up to him. Be safe, Pathfinder. As for you, Ephra, we're not done. Leveluk. Talk to Cash about Spender. Hülyekessel nem beszéltem a izén, a franc. A Nexuson, na mindegy. És hol van az a sistem? Először is visszamegyünk ide. Got a good report in the Grover Cam system. Hát akkor systemezzünk. Director Tan, good news. The Angara opened an embassy for us on Aya. That is a surprise. What are their expectations? They survived the Scourge and the Ket and rebuilt their civilization. Don't forget it. Appeal to their pride. Sensible. I will gather envoys and send them to Aya. Thank you, Pathfinder. We'll take it from here. Jó, Vitkomon még akar valaki valamit? Jó, nem. Oké. Meg a Research Center. Mi van? Just because. Useless. És az elég ironom. Hogy szerzek iront? Nem tudnék venni iront. Ez miért villog? Hé? Biztos. Collect reward. Yes. $750 kredit. Iron kéne nekem, iron. Mennyi kell? Mindegy. 5 nem? Azt hiszem. Aha. Ez az, akkor meg tudjuk csinálni ezt a videót, ami kell a Liamnak. Így. Craft. Jó. És ezt most magára szereli, vagy mi? Mi van itt? Ghost, Assault Rifle. Ezt a Sandstormot ki kéne próbálni, csak 16 a klipsájza, nem jó. Matok, Avenger matok. Ghost. Vagy ezt már próbáltam? Tudja a fene. Na, Liammal talkolunk egyet. Istenem, hol van? Pibi. Kalló. Suvi. Jill. Persze, hogy nem itt vagy. Alsó szint. Cora, Vetra, Liam. Most hol vagy? Storage-ban. Jó. Ami nem tudom merre van. We were right about the vault on Aya, huh? What a find. And this Meridian vault might jumpstart all the others.
I knew hitching my wagon to yours would pay off. So what's your take? Is this Meridian what we think it is? Everything we've seen, each remnant system we've uncovered, is connected to everything else. The bots, the monoliths, the vaults. It stands to reason that activating Meridian will connect the entire network and rekindle terraforming across the cluster. So you think we're doing the right thing? Well, yeah. Napa. Thanks for chatting. We'll talk again later. You know it. Ja. Szóval itt lemászunk. De lenne gyorsabban. Mi nem lehet leugrani egyszerűen? Sokkal egyszerűbb lenne. Ó, itt lakom. Te jött valami e-mail. Can we talk? Ki ez? Kerry. Ja, az újságíró a Nexuson. Ja, jó. Communication from Jal. Mi? The Musha sent some news from Aya that she asked me to share with you. Under her guidance, officials are again allowing study in the Aya Vault. It comes with great risk, of course, so she is restricting participation to her brightest students on the enrollment core. She doesn't have your ability to interface with the Ramon. She wants to be ready to assist you however she can. Once Meridian is found, these are interesting and exciting times. Jal. Jó. Jó, majd beszélek a Kerryvel. Hello, Ryder. Mondj valami viccet. How are those jokes coming, Sam? Why is it so hard to find a good steak? I don't know, Sam. Because it's a rare medium. Well done. Thanks, biztos. Sam. Nothing more. Fantastic. Read the mission briefs. This isn't good, Ryder. The Archon's dangerous. I've seen people like him before. We'll figure him out. Pride will get us all killed. This ain't the time for it, kid. From where I stand, the Archon thinks he knows what's best for us. Problem is, he can follow through on it. That exaltation the Ket do, it turns people into slaves. He can do that to us. He has that power. Someone like him you take out fast and hard. Get the leader, the rest will follow. Honestly, drop a nuke on his head, blow up his son if you have to. Take the collateral damage. Szülye. Nyúkot dobna a fejére, ha nem tudom kinek. There's better ways to stop him than brute force. Maybe, but I'm not gonna let an enemy get close enough to pry my plates open and go for the soft kill. You don't mess around with this kind of thing. Ends badly, each and every time. Another galaxy, and there are still despots. We saw similar types back when I worked as a peacekeeper. Pirates attacking the colonies. We trained the colonists and they started fighting back. Raiders didn't expect that. The Angara already know how to fight. But the Archon, he's got an army to back up his crazy. We're the new variable here. He can't predict what we'll do. That is an advantage, so long as we play it right. You keep thinking about how you want to handle this. We'll only get one real chance at it, won't we? Yep, so when we take him down, let's make sure he stays down. Oké. Főzzél valami finomat. Na. Fürdőszoba. Medbay. Ah, Ryder. Sorry for the mess. Who's your friend? An exalted cat. I called Jarl to show him. Ah, there he is. Jarl, look at this. There's nothing Angara inside. The physical can be deceiving. I've run hundreds of tests. Only traces of the Angara genome remain. The exalted are Ket. There must be a way to fix them.
Hát mondjuk nem hiszem, hogy... Mindegy, Anything's possible. We just have to keep trying. Even from mistakes, we can learn. Thank you, Ryder. What? Jarl needs to accept that exaltation is permanent. You're making his grief worse. We've barely scratched the surface of what Ket are capable of. The Exalted are new beings. It's more than a transformation, it's a birth. There's no going back. Yeah. Jarl is part of this crew. His welfare is my responsibility. I know this job was a surprise, but you've really stepped up. And look, you got your Ket sample. Their bodies are unlike anything I've seen. Centuries of gene stealing, crafted evolution. It's horrible, of course, but also fascinating. Glad you're settling in. Sink or swim, right? I should probably clean this up before it starts to smell. Szóval nem lehet visszaalakítani. Franc. Ez miért printyog? Ne nézzél, sörözzél. Solareg vagyok. You lost me. Do all humans try to ruin everything? Or just you? Ez nem sötét van. Need something? I can stop what I'm doing. Do you have a mate? A partner? I don't. Not for a long time. Not for a long time. I fell in love with a girl once. Aliyah. We were young. I was young. It was my first vassal on Aya. We worked on the same farm. She was a little older. A researcher. I can still hear her laugh. And see her eyes. She kissed me, and I was hers. Thrilled and seduced. I have a bad feeling about this. My older brother came to Aya. He was already famous in the Resistance. Aliyah? Where is Aliyah now? Did she and your brother work out? They came back to Haval, and she joined our family. She became one of the mothers. You have to see her every day? No. They were taken by the Ket. Their children survived. I think you're interesting and, well, great. Anyway, I'd like to get to know you better. What do you think? Yes, I'd like that. That's it? You are a lovely woman. Fascinating. A brilliant risk-taker. Knowing you better would be a gift. Sincerely. Okay, then. Well, enough about that. Ez meg már volt. I'll see you later, Joel. Stay strong and clear. Jó van, erősen tiszták leszünk, oké. Hova akartam amúgy menni? Storage. Merre van? Nem tudom. Erre? Aha. He. Szóval mióta lehet így felemelni? Mi az ez? Csinálnak az én kicsi kocsimmal. Nyé.
Na jó, veled is beszélek már, ha itt vagyok. That vault on Aya was so gorgeous, so alive. And Meridian might be the key to the others. No wonder the Archon wants to control it, like everything in Helios. Bár szoriz nem érdekel, pá. See you later, Cora. Skip. Ez az, vagy nem? Looks like pictures of the exaltation chamber. Yeah, the Ket are using some Angaran-made medical equipment. Could be a lead. I just want an edge on those Ket bastards. If they ever got their hands on Sid, I'd... Well, imagine if it was Scott. Scott's old enough to take care of himself. I still feel my sister's my responsibility. I'm all she has. Sid was so little when our father left, and I was... well, her age now. I know what it's like to lose a parent. I've lost both now. Mom died before we left. Our father didn't die. Or maybe he did. We don't really know. He just didn't come home. He was involved with some bad things. Bad people. Eventually it caught up to him. There was nowhere to run. Not like a whole new galaxy. Is that why you came here? When you're young and stupid, you make bad decisions. Piss off the wrong people. That sort of thing never goes away. Not for you, not for the ones you care about. I don't want to not come home one day. And yet you're on this ship, hurtling through unknown space to who knows where. With Sid. And sure, Andromeda was an unknown. But unknown is better than being tracked down by the Batarian crew you shafted 3 years ago. Speaking hypothetically, of course. I should get back to work. Talk to my people, see if they've heard anything. Chat later? És villant is lekapcsoltad? No. Liam, I signed off on that project. That's great, Pathfinder. Jarl and Maldarov, we got our gear. Costa? Ryder? Mi folyik itt? I'll bite. What's with the gun show? We're swapping armor, not weapons. Don't let him tease you. I explained the reference. You ready to go? Go. Right. The pattern on your pauldron? Family honorific. Can I wear the poncho? It's a Rofshin. And no. Why? Is it religious? Wait, what? It's personal. You're not allowed. Because of status or species? Maybe it's both. Do all humans look alike? Some of you sound alike. Whoa, whoa, whoa. I know how this goes. Someone's getting offended and someone else punched. That's why we're doing it here? It's an armor swap for answers. Stuff the diplomats, don't ask. My turn was earlier. Nexus info packets leave a lot out. I am sorry. Was this not sanctioned? You weaseling Adi. Nevertheless. Ryder? Azon nincsen semmi. Az komoly. You better have a good reason for this. I do. And we were clear. Jarl was in from the start. Did I say put the shirt on? Oh, we were shit-talking. Except we couldn't. We didn't know enough about each other to dig in. If we don't know what's insulting or awful, we might accidentally trip on it. Makes talking dangerous. So now we know. And maybe that's enough for a couple of hotheads not to make a mess out there. Unless we want to. Good enough reason? Let's just back away from this. Leave it to the professionals. If you like. Jarl doesn't care. But he wouldn't want his bosses getting tight about it either. Do you know our team will get hit by this stuff one way or another?
You ask me, better over beers and guns. Pathfinder. Ja, de hogy érdekelem. We'll talk later. I know it. Pá. És pucira mászkál ez a dzsál. Nem normális. Most hová ment? Ott van, hol vagy? Crew Quartersben. Istenem, mi van? Akkor liftezzünk egyet. Tegár, van valami érdekes? Oh, Hey there. van. Hey yourself. Question for you. Shoot. When all this craziness is over, you think you'll have kids? Ezt miért kérdezi? Why is that on your mind? Jill, the best friend I mentioned while I was thrashing you at poker. She's starting the initiative's first repopulation effort at Prodromos. It's all she can talk about. It got me thinking. At the end of the day, this whole thing, the Andromeda initiative, we're basically here to spawn. Those of us lucky enough to live through this. Exactly. And there aren't that many to start. We're a disaster or two away from not having enough numbers to survive. Jill's right. At some point soon, we better get busy making babies. True enough. Who knew this thing was just a glorified dating service? Eesh. The biological imperative is kind of a bummer. There are other ways to reproduce. It doesn't have to come from a romantic relationship. I guess I could donate DNA, or however it works. You know me. Whatever my gut says in the moment, I do, and I don't look back. My mum says that's how my dad was. I wouldn't know. His gut moved on before I was born. Jó, sajnáljuk. I had no idea. It must have been hard. Hey, I turned out all right. He did his part. Brought me into the world. Maybe that's enough. Thanks for talking, Ryder. Jó, hál' Istennek abba hagyta. És mit csinálnak az én kocsikámmal? Még most hol van a Crew Quarters? Quarter Martyrs. Merre? Á, nem igazodok ki a hajón. Ezek a bogarak itt el vannak. Akkor az egyen lejjebb van, aha. Barcerum. Ott van Drak, Drak. Akkor erre van. Mit csinálsz te itt? Most bezzeg fel van öltözve. Sügy. Yes? Ja, semmi. I'll see you later, Joel. Stay strong and clear. Nem bomlik meg a hulla.
Kalódok. Believe it! Gil's reconfigured our entire nav array. O'Connell risked a dozen spacewalks putting that in place. Damn it! Callow, don't. Take the helm. I've had enough of this. You don't give a damn what my team and I went through to build this ship. No, I don't. I care about us surviving out here, and if that means redesigning... You don't have the right. Elég legyen ebből. Knock it off, both of you. Sure. Once he gets off my back about how I work on the Tempest. You weren't here. We had to get all kinds of new tech working in a single starship. 50-hour shifts, epiphanies, accidents. Humans can forget. Solarians can't. To me, it's all still happening. My team is here. Stripping down the Tempest like some broken radio risks everything they suffered to build. Their legacy. I can see how you'd feel that way. Seriously? Look, Callow, your people did a great job, but they're dead. And they couldn't have anticipated half the problems in Helios. Like the Scourge. If we don't adapt, we'll die too. Is that what you want their legacy to be? Gutting a complex ship out in space isn't adapting. It's irresponsible and disrespectful. Most kivel értsek egyet? Nézzük meg ezt. The Tempest is ours now. She has to serve our mission first in whatever capacity we need. Gil, change whatever you have to. I wonder, in time, will strangers be treating your achievements so carelessly? Peace and quiet, finally. Thanks, Ryder. Okay, show's over. Back to it. Hogy nézték a többiek? És megint felkerültem ide. Hol a hidam? Megvan. Suvi. Ket genetics defies everything we know. They're bits of different species, and yet all Ket. It's bizarre, horrifying, fascinating, all at once. If you and the rest of the team could figure them out, it might make a huge difference. Already on it, Pathfinder. Na jó, pá. I should get back to... Vetra. Communication for friends, John. Mi van? Ezt már nem olvastam eddig ezt. Ja, az meg Lexitől jött, ja? Mi, hogy mi? Na jó, van itt minden megoldódik, szuper. Jó, akartam itt még valamit beállítani? Loadout? Nem. Húzzunk a fenébe.
Szóval akkor megint egy text message of the Nexus, task gloves and customs. Jó. Hunting the Archon Kadara. You are here. Úristen, tudom, hol menjek. Menjünk a Kadarára. A Voidra is vissza kell majd menni. Nexusba is majd vissza kell menni. Fő, van itt minden. A Voidra is vissza kell majd menni. Na jó, vadászni akarok. Ennyire király ez a galaxis. Ott a fekete lik. System, Gavorka. Approaching Kadara. Besides being a haven for Nexus exiles, what do we know about this place? Group of exiles called the Outcasts liberated Kadara port from the Ket. Until recently, their power was absolute. But a new gang, the Collective, has been chipping it away. Real shady bastards led by an unknown called the Charlatan. Well, with luck, they'll be too busy shooting at each other to notice us. Tök jól néz ki. Deploying probe. I found something. Kis roncs. Bakker. Ez most komoly. Bakker. Jó bolygónév, nem? Jól néz ki ez Bakker. Hol volt a Bakker? Esküszöm, azt írta, hogy Bakker. Ott van, nézd, Bakker. Orbitális disztanciája 15,6 AU. Rádiusza 74.552 km. 1,78 atmoszféra. Jól néz ki ez a Bakker bolygó, nem? A Govorkám rendszerben. This was among exiles break out frequently over Bakker. The gas óriás is useful for ship looking to replenish helium-3 supplies and thus resources to be claimed. Bakker bolygó, ez tetszik. Tök jó. Anomaly detected. Itt van egy kis Mária, biztos egy kis viharos XP. Vagy egy kis grafit. Deploying probe. Anomaly found. Egy kis XP. Jó. Bror.
Na, megvan az 50 planet szkennelés. Jó. Anomaly on sensors. Biztos ez az... Probe away. Tracking a huge mineral deposit. Beryllium. Jó. Hunting. Now orbiting Gadara. Standing order for all incoming ships. The port is a ceasefire zone by order of Sloane Kelly. She was head of Nexus security. Gondoljunk már rája. Incoming call. Patching it through. There's been a development regarding the spy, Venturev. Rendezvous at Crawler's Song. Your contact's codename is Shayna. Shayna. Got it. That's one hell of a welcome sign. Ooh. Exiles have stepped up their game since the revolt. Not too shabby for folk who got kicked off the station with nothing to show for it. All I see is the trail of bodies they left behind. Our supplier's waiting. Come on, we're gonna be late. Do I even want to know? Nope. Rákban vagyunk. Speak the resistance contact the Carasser song. Jó. Tényleg lost but not forgotten. Check your email. Jó, most csekkoljam meg, most... Hogy csekkoljam le, amikor nem vagyok a hajómon? You can't do this. Exile. Should have paid your protection fees then. And Sloane wonders why people join the collective. Jó, Istent szkenneljek te. You won't get away with this. Mit csináltak? What are you doing to these people? Nothing they weren't expecting. Port's got two rules. No guns and pay your protection fees. So what's that you're holding? Outcasts don't have to abide by the rules. Just enforce them. You got a problem with that? You can join these assholes. Pathfinder, it will be difficult to find the spy if you're barred from the city. Guess that's true. What was that? Nothing. I'll be on my way. Creep. Hát ez fajn. Szimpatikus a hely, nagyon. How are we supposed to survive out there? Not my problem. You're no better than the Nexus. Don't blame us because you couldn't pay your fees. Sloane's not running a fucking charity. Ez Krallának az éneke.
Várunk a kontaktra. Hey! Piss off. You order, you pay. I said... You look like you're waiting for someone. I've got time for a drink. Shayna, but you can call me Reyes. I hate code names. I was expecting someone more Angaran. The Resistance pays me to supply information, among other things. So you're a smuggler. Your man, Venterev, was arrested by Sloane Kelly, leader of the Outcasts. Word spread about what he did to Moshe Sefer. The people are calling for his execution, and Sloane? She's a woman of the people. Dress it up however you want. She's a criminal. You work for the Initiative. Sloane was part of the uprising on the Nexus. I doubt she'll give Ven up easily. Maybe she'll agree to a deal. There might be another way to get to Ven. You work Sloane, I'll talk to the Resistance. How do I contact you if things go south? Hey! You gotta pay. Keep the change. Always do. Mit szólnak el in the Outcast Headquarters on Kadaraport? Ott sem annyi egy hely ez, na mindegy. Ja. Szóval ugrabugrál itt. Fantasztik. Ó, mi van erre? Ja, több ideig kell tartani. Sam, tell me about Sloane Kelly. Before joining the Initiative as head of Nexus Security, Miss Kelly served in the Alliance with a nearly spotless record. Nearly? She was involved in multiple altercations with other officers. A hothead. Great. Brought in a decent haul. Moc market. Motiv. Nice gear. Could find something better. Check the console. Motiv. I've been looking for an edge. Out here, you'll need it. Oil light stock. Oil long barrel. Recon scope. Ez nem megy lejjebb. Ja, de. Scope, barrel. Stock. Tactical scope, pistol barrel, pistol. Ja, itt látom, hogy damage. Plusz 4 pisztoly súly. Ja. Ez a barrel jó, nem? Vegyünk már egyet. Jaj.
Stabilitnő. Töltés lassul. Ja. Ne veszek meg egy ilyet. Clip size. Legyen. Light magazin, large stability -18. Hasonló rifle roll speed. De akkor is veszek egy ilyet még, ennyi. Csak nem tudom, mit lehetne itt eladni, amúgy. Nem, de nem adok el semmit. Weapon armor mods. És most megyünk erre, jó. De mind nekem nem lett, hogy hívjákom? Sniper riflém soha. Van valami probléma? If you've got an issue with me, relax. I wouldn't hurt a potential customer. Azért. Sandstorm 3. 2000 majdnem. L89 halberd. Az mi? A kicsi a clip size, nem érdekel. Na jó, túl drága vagy, takarodj. Armor merchant. Mutika. Squishy thing like you needs protection. Got the best armor in all of Kadara. Muti. Bold claim. Let's see what you've got. Everything's on the console. Mert is csak ez van. Na jó, nem kell. Szerintem lesz valami értelmes dolog nála. Na, ki. És itt milyen hosszan nyílnak ki az ajtók. Podcast Headquarters. De magba se lehet menni. Focus defenses here and here. The cat have been quiet for too long. Szép a feje. What? Hát olyan szépen kérdez. You must be Sloane Kelly. I know who you are. So, what brings a Pathfinder to our humbled port? Ven Terev. Name ring any bells? What's he to you? And don't lie to me. Just point me to where you're holding him and there won't be any trouble. No. There won't be. Drop it, now! You first. Get out, or I'll put you down. Thanks for the hospitality.
Biztos szimpatikus voltam. That could have gone better. Perhaps Mr. Vidal had more success. Most miért zártak ki? Nem is értem. Speak the rész Vidal. Oké. És nem értem, mi bajuk volt. Ők kezdték a bungóskodást. Ha, datapad. McAfee. Catfighter modell, de jó. Még egy hajó modell, amit kirakhatunk a szobánkba. Jó, hát akkor itt nincs semmi terminál. Ez miért jó? Ha! Mi ez? Állj meg, nem szaladunk, várjál. Pedig itt valamit szkennelni kell. Itt. Mert jó nyavaját szkenneljek be. Meg így zizegett. Akkor körbenézek már mindenhol. Hát, nem tudom, mi a bánatot akarnak, hogy beszkenneljek. Nincs itt semmi sem. Hát akkor hülyén halunk meg, ez van. Ja, mit tudom én, mit akarnak. Nem mindegy. Pathfinder, over here. Itt vagyok. Have a nice chat? She almost shot me. Don't worry. I found a workaround. Let me guess. Comes with strings attached? Not any new ones. Remember, Ephra wants Ven alive, so when you get inside, give him this. That'll eat through whatever Sloane's holding him in, and it can't be traced back to us. A Resistance agent will be waiting to pick Ven up. Ven's intel better be worth it. You'll be the judge of that, not me. There's a maintenance shaft around the corner, sending the access code to your Omni tool. That'll get you inside. You should be able to handle the rest. Working with you has been enlightening. For us both. When you're done, come to Tartarus. First round's on me. I promise. Maintain the holding cell, stroke the maintenance left me. Egy konzol. Mi ez? This appears to be the maintenance shaft Reyes mentioned. All right, let's punch in the access code. Looks like it leads to a stockroom. Sam, anyone up there? No heat signatures detected. The room is clear to enter. Venterev. What do you want? The Archon ship. Where is it? This a new interrogation tactic? Sloane's getting lazy. I'm not with Sloane. Ephra sent me. Answer my questions, and I can get you back to the Resistance. So I'm trading one cell for another? Ven, you betrayed the Moshai. You're lucky Ephra wants you at all. For all his faults, the old man's not an executioner. The Archon ship. Where is it?
I never saw it. Got my orders from a Ket transponder. But you could use its frequency to triangulate the Archon's location. Do you still have it? I buried it before I was arrested. Should still be outside the city. This is your way out of here. A Resistance contact will be waiting. Don't you want to know why I did it? Why I betrayed the Moshae? Enlighten me. We're losing the war against the Ket, and still, Effra puts my brothers and sisters in danger to protect a useless old woman. So you took things into your own hands. I made the call he wouldn't. The Archon only wanted the Moshae. I thought if I gave her up... I didn't know what the Ket were doing to my people. You resent Effra, so the Archon used that against you. If Effra was a better leader... it doesn't matter. And I'll accept the consequences. Nem akar betöltődni a játék? Pathfinder, the communicator is buried outside the ceasefire zone. I suggest bringing a squad. Vetra, Drac, are you back from whatever it was you were doing? Yep, our completely legitimate business deal went off without a hitch. Benefit of bringing a Krogan along. Tell Gil to prep the Nomad. I need to go outside the city. I could provide an analysis. Murdering a report. Milyen korszak, mi? Podcaster egyszerű újter. Hát te ki vagy? Pathfinder. I'm afraid Sloan put you on the no recruit list. We can still talk, right? I want to know more about the outcasts. I'll answer what I can. Tell me about Sloan. Before the uprising, she was head of Nexus Security. She gave up her position to protect us. We'd be dead if not for her. Do you know her personally? She makes it a point to get to know all of her people, which is a lot more than the charlatan can say. What does it mean to be part of the outcasts? For most people, it's a sense of security. Something desperately needed in Helios. You didn't feel secure on the Nexus? You weren't there during the uprising. It was chaos. And the idiots running things only made it worse. Thanks to Sloan, we have direction. A family. So you're happy under Sloan? Yeah, guess I am. Can't say this is what I expected when I signed up in the Milky Way. But I came to Andromeda to be part of something bigger than myself. I have that with the outcasts. Can anyone join the outcasts? Besides me, of course. Anyone can show interest, but Sloan has final say on who becomes a member. I'm guessing there's a selection process? All recruits undergo a series of trials that tests their endurance, loyalty, and intellect. Things seem tense between the outcasts and the Collective. They're a bunch of hypocritical upstarts who hide their dirty tactics behind good business. See? There's that tension. Sloan will make quick work of them. Why hasn't she done so already? It's not for me to question her methods. Kadera's ours. Nothing's gonna change that. Nope. That's all for now. See you around, Pathfinder. Milyen korpszot kell nekem itt találni? The dogs.
És őszintén gyűr. Triszűrcsöljek, nem akarok. You're the path. Yeah. Finder, right? Again. One of your crew, Liam, already secured parking for your vehicle. She's ready for you. És kit érdekel a Liam, letajom. De szabad. És mi hova kell mennem? Ja, jó. Take leave to slums. Return to the Tempest. Milyen lift? Tudom én, menjünk oda. Mire van? De hülye vagy. Mindjárt kikapcsol a Twitch. Aha. Persze. Hol a rákban vagyok? Aha, biztos. Take the... mi? Ó, iridium. Komplet ott... na, nem bírom elolvasni. Mindegy. A city under a city. At the center is Tartarus, a nightclub. That's where Reyes said he'd be. Music? Dancing? Booze? Hell yes. Meggusztustalan egy hely. Hogy nyomja? Szedi a fáról a gyümölcsöt, és lemossa az ablakot. Értelmes. Ugyanazt csinálja. Vagy nem? Ja, azt hittem. Azt hittem, hogy lehetett azzal beszélni, de nem. Haha. És komolyan ilyen nyomi... Na jó. Ez a rettenetes. Érdekes egy hely. Kian Dokher. Igen, miért az nem rázhatja? Nézd meg, hogy szedi el fáról a gyümölcsöt. És mossa az ablakot. És elillegyezi a legyeket. És most kicsavarja a karját. Szedi a fáról a gyümölcsöt megint. Mossa az ablakot. Ellegyezi a legyeket. Kitereget. What's your poison? I'm not picky. My kind of customer. First round's on me. You're more reputable than my usual clientele.
What was it like after leaving the Nexus? Oh, it was lovely. One big, smelly nuclear party. Your sarcasm survived the trip. What can I say? Sucked. We had limited supplies and nowhere to go. Kadara's paradise in comparison, even with the shite water. The outcast or the collective giving you any trouble? Többiek meg olyan, mint a táncolnának, nem bírják abba hagyni a Each other in gyalogolást. remote places where no one's looking. That won't last forever. All it takes is one wrong move and things get ugly. What will you do then? Board up the place, hold out till the smoke clears. Your bar has a unique design. Something tells me these cages aren't just decorative. They're for your protection as much as ours. Trust me, my employees can take care of themselves. Guessing you had issues. Outlaws and pirates aren't known for their manners. Some customers got rowdy and ended up losing fingers. The bars won't stop a bullet, but it's a clear Csak warning to ünnepekkor keep your szoktam hands to inni. yourself. Nem vagyok egy nagy piás. I'll let you get back to it. Never enough drinks to pour. Na, várjál. Hol van itt a... Ez itt, ide néz. Na, hát nem fogok inni semmit. Elég bénán táncol szegény. Szedje fel a gyümölcsöt. Mossa az ablakot. Ellegyezi a legyeket. Kirázza a ruhát. És most centrifugál. Most nem tudom, mit csinál. Elég béna, szegény. De legjobb az én táncom hol van? Ugye milyen vadító? Ez kész, annyira nyomi. Mindenki jobban nyomja. Ez a Turiel hogy nyomja. Ez itt nagyon legyez valamit. Ugyanaz a koreográfusa? Ja. Ott van egy Salarian. Amúgy erre mi van? Derc. Az ki? Na beszéljünk vele. Want to make some easy credits? Mit tudom én? Only if it's legal. Of course. As you may know, Kadara's most valuable trade is scrap and resources stolen from the Nexus. But that well's running dry. I'm not stealing for you. Not my goal. My focus is resources native to Andromeda. Jaj, ma hidratál este. Authority, there's a large barite deposit in Draleo. Barite's going to be big. You don't say. I sent a surveyor to check it out, but he hasn't returned. All I need from you is peace of mind. Jó, nem ígérek sem. If I'm in the area, I'll take a look. You'll be paid for the trouble. Jó, nem akarok ezzel bigyuszolni. Na. 2 kortyot ittam. Húzzunk innen, vagy arra kéne menni? Hol a bánatos toszban vagyok? Franc se tudja. Még kiklippelted, fantasztik. Amúgy hova megyek? Na jó. Erre akarok menni. Ami arra van. Öljünk meg mindenki, gyerünk. Gyerünk. Mi van itt? Nem érdekel. Öljünk peteket. Automated protocols activated. Deploying forward station. Jön föntről lefel. Nézzünk meg egy másik fegyvert. Mutika. Mining zone. Assault Rifles, Zalkin, Avenger Zalkin. Milyen a Zalkin 3? Have been added to your nav system, Pathfinder. Jézus Mária, milyen jó Isten ez? Ez furi. Kéne egy tesztalany.
Ez így nem jó közelre, hogy lősz vele akkor. Nem jó, ez ilyen ratata. Nem tudom, hogy szerzek majd... másik fegyvert nem kell, ez nem jó. Utálom az ilyet. Ez mi? De miért csak ennyi fegyverem van? Szerintem nem volt meg. Melyik volt a token? Mods. Menjünk rá a damagéra. Na. Tolkien. Mods. He? Empötyö. De most hogy raktam én azt be oda az előbb? Wow. Ez az alkin, ez meg ez. De itt miért ez van, és miért nem a másik mutatja? De karota te. A holdkoros fenébe, hogy raktam azt én be oda? Itt van egy módsz, és akkor ezt hozza be. Akkor mit tudom én? Hasonló reflect, keep size. Most ez az alkinba ment bele. Miért? A tosz. Jó, oké, rendben. Én ezt visszamegyek, ugye jó? Na jó, mit tudom, hogy raktam ezt be, de jó, az úgy, öljünk meg mindenkit cső. Na. Amúgy nem mentem még vissza a fagyos bolygóra. Ez amúgy mi? Ja? Most nem láttok. Most már láttok. Ezt nem kell szkennelni, nem? Amúgy miért nem szedem ki a kocsimat? No madre is deploy. Hát akkor deployezzuk. All right, Sam. Show me what we've got. Kadara's water is dense with sulfide minerals, the oxidation of which produces toxic streams and lakes. So, no skinny dipping? No dipping at all, Pathfinder. Even the Nomad's shields cannot withstand the water's corrosive properties. The presence of monoliths suggests a vault that might reduce the acidity. However, outlaws, pirates, and other unsavory exiles inhabit Kadara's hills. The further you travel from the mountain, the more dangerous it will become. Good to know. Let's get out there. The water's on fire. That's not natural, right? An exothermic reaction from the sulfuric acid coming in contact with water in the atmosphere. Even the water is like a festering wound that no medicine can heal. Should I send you back to the Tempest? Hatásos. Akkor sem meghalok. How toxic can it be? Frissítő. Kicsit hatásos. Most miért ne? Tök jól esett. That's the problem. Na. Tök jó az a savfürdő.
tetszik. Pathfinder, this area can be mined for resources. You can extract minerals via your mining interface. Lángolnak a kövek? Oké. Tehát normális. Megnézem közelebbről. Abba belemegyek, megdöglök? Nem. Csak a savas vízben fürdöm. Tök jó. Íme oda lehet ugrani. Uránium. Az kell. Hát, hogy ez nem volt jó ötlet. Itt maradunk örökre. Nem mindegy. Kicsit fáj. Nem baj. Nem baj, én élvezem ezt. Ó, bakker. Nem baj. Okay, don't touch that. Jól vagyok. Kis urániumért kellett mennem, sajnos. A pokol ez a hely itt. Itt van valaki. Szaneris. Taking in the view? It's spectacular. These sulfur pools are dumping grounds for bodies. People hide all sorts of evidence out here. Foy. And Kadara just keeps getting worse. My name's Cineris. One day there'll be a reckoning for all these murders. I'm trying to collect the evidence and account for the victims. That's just bleeding heart crusader crap. I'd rather collect whatever's on the bodies and make some cash. This is Drexel, a leech. I'd prefer to shoot him, but that would kind of go against the whole grain of my work. These cesspools are scattered everywhere. If you find any bodies in your travels, let me know. Future justice will thank you. Or let me know, and I'll thank you right now. Scan 5. Remek hullákat szkennelünk. Bodlons. Most hova akarok menni? Itt is lesznek monolit. Jézus Mária. Biztos. Csak meghalok. Lehet, hogy erre még nem kéne rámenni, nem? Lehet, hogy vissza kéne menni a Voldra. Monolit. Ez az a monolit az ott. Jaj, el kéne menjek a WC-re. Jó, toglézonna. This area can be mined for resources. You can extract minerals via your mining interface. Cicadellára. Melyik? Ja, Buderájra. Egy kicsit feljebb hullámzik a cucc. Gotta say, I was hoping for more yar pirates and less shooty pirates. Itt egész magas. Aha. Hopp, itt vele megy. Most azt is lehet, hogy itt hagyom ezt a helyet, és akkor átmegyek a Voldra, úgyis az a tök jeges, meg minden. Rusnyabolygó.
Hívjunk ide egy ilyen bigyót. Adtok ez a bogyó itt. Na, szerintem visszamegyek a Voaldre. Most hogy lő a fegyverem? 28-at capacitja. Mit zizegek itt, he? Hát, hogy vissza kéne menni a havasra. Nyusz. Pathfinder, this area can be mined for resources. You can extract minerals via your mining interface. Interfoce. Nézd, jó bigyó. Joel, you smell really nice. Ráiklór. Not just now. Gyere csak ide. Always. Thank you. Jó, saját a rotatsz. I like to... I take pride in all aspects of my person. I like to... Haha, láthatatlan vagyok. Persze. Ez fájhatott. Még él. I make it. Szegény. Is tinkering with alcohols and plant essences that different from explosives? Yeah, kind Ja. of. Szóval mit csinálsz, te szemét? Leütlek. Összejövök a... hogy hívják mi az? Azzal a smugglerrel. Hallodzsál? A résszel. Hát marha jó. Hogy merészeled? Hát ezt itt, hol vagy? Hol vagy? Nem te vagy az. Hová lettél? Ezt. Hogy sunnyog? Fél, hogy lelövöm. Hogy lehajol? Segbe lövöm, ha ezzel itt kikezd. Na jó, menjünk át a jeges bolygóra. Amúgy... hol a hajóm? Itt még a viability csak 2%. Ja. Hogy megyek most haza? Mondjuk innen nem lehet visszamenni amúgy? Mondjuk itt valami prüntjög. Amúgy el kéne menni WC-re. De most komolyan itt hogy megyek vissza? Nincs is hajóm, ellopták. Ja. Ja, nem, ja. Mindegy. Kadaras lums. Itt egy Várden. What do you know about the situation out there? You might say I'm warden of the Badlands. It's not a place for tourists. Tough beyond these walls. What does tough look like? A graveyard of people who are either dead or soon will be. Badlands are Kadar's dumping ground. Like a giant prison. When you're too nasty for even this place, we kick you out there. You mean exiles who get exiled? Yep. Worst of the worst. And some of them want to be there. Got secrets to hide, I guess. The water's toxic. Sulfur springs are everywhere. Have a nasty habit of catching fire. Yeah. So have at it. Knock yourself out. És akkor nem vissza kell gyalogolnom. Honnan jöttem?
Jaj! Ki ez megbánt? Akkor is jó volt. Ez egy lift. Ja, tényleg innen jöttünk. Á, megvan. Transit konzol, ez az, nem? Ez a Kadara port. Leave the slums. Yes. Ja, persze, mert lejöttünk a slumsba. Slumos. Jó, addig elmegyek vécére, tényleg ide fogok pipilni. Jaj, csak előtte még magam köré tekerem a smadzagot. Mi van? Research Center. Ez ki? Colt Dalton. Don't believe in those. Take it this beauty is yours? The Tempest? Yeah, she's mine. Hell of a ship. We don't get many like her. Colt Dalton, Kadara Docks Manager. Sloan said to make sure no one harasses you. Awfully nice of her. Uncharacteristically so. You must be important. How safe is it here? Safety's a commodity on Kadara. It depends on how much you're willing to spend. The port's gun-free, but murder comes in all shapes and sizes. Still, better than living outside the mountain. It's no man's land out there. Does Kadara get a lot of traffic? Since we moved in? Oh yeah. Kadara is one of the few planets in Helios with a functioning economy. Got Angara and exiles from all over Helios moving their cargo through this port. Thanks for your time. Back to work.
Aztán menjünk a hajónkhoz. Tempest. No, yes. What's up, Ryder? Why an emergency meeting? I didn't call it. I did. Got some disturbing news while we were on Kadara. There's some tension at the Krogan colony on Eladin. It's bad. Tension among Krogan? You don't say. I wouldn't waste your time with this if it wasn't important. We need to go. I agree. Nakmor Morta made herself overlord of the colony. It's weird. No. Our priority is the Archon. We have to remain focused on his next move. Jall's right. We won't make any rash decisions. Drax just brought a problem to the team. Let's dial down the emotions so we can be clear-headed. Well, as long as we're pitching stuff, I overheard outlaws on Kadara talking about activity in the Ramov system. No, that's the system where the Turian Golden World was supposed to be. Ramov? There aren't any viable planets there. Only an asteroid field with mining ventures run by criminals. I hear Eladin's pretty rough too. Roving scavengers with nothing to lose. Perfect. Because if there's one thing I do know about, it's fighting pirates. We still have to find the Ket transponder. That'll lead us to the Archon's ship. Our goal is to create our home here. You never know how something might fit in. Anyway, get Calla the nav points for both Eladin and that potential Turian Golden World. We want all our options ready to go. Hey! I didn't say dismissed or meeting adjourned or anything. Meeting adjourned, as you were. Szerváltó H047C. A Ramov system. Ó, Istenem. Mindenhol baj van, mindenkit meg kell menteni. Haj. Yeah? When's the last time you had a normal conversation? No. This is you trying to figure me out. Categorize my flaws. Put a label on it. Pathfinder, you have new email. Tudom, azt akarom megnézni. Mindjárt. És először is beállítunk valamit. It's non-toxic. Ilyen drakkocska. Ennek már csak nem fog udvarolni. Annak is akkor az már brutális. Megyek a Voidre, nyugi van, nyugi. Dr. Tapero, please do something. Don't do it, Suvi. You told on me. Úristen, mindenhol történt meg. You, sir, are uninvited from all my parties. Jó van, e-mailt kell nézni. Úristen, Sid. Ez a Vektornak a testvére. Ez mi? Ki? A Vitus Rex, az ki a bánat? Na, nem tudom ki az. Mert türelmetlen vagy, error, unconov sender. I must be brief, but I hear my virus was and Sam is disconnected. Excellent news. We should talk in person. I have enclosed enough point for our sanctuary on Kadara.
The virus was only the first step. You could be a strong alien future efforts kinigöltő. Ez a hogy hívjáktól volt. A hackertől. Captain Duna. Ryder, please see me on the Hyperion deck to discuss a sensitive matter. Okay. Dear Pathfinder, this is a Shidera. Petra's sister, but everyone calls me Sid. Úttaláló. Ja Istenem, ezzel is beszél. Mindenki beszél. Jó, vektorka. Diplomatic meeting, az minden vágyam. Ski. From the Nexus Culturalis Exchange. Launa Csapra. Chief of Staff Nexus Culturalis. Jó, úristen, de jó. Drak. Úristen, még valaki nem írt egy regényt. Strux send me. Jó van, elegem van belőletek. Ennyi levelet. Find Liz, a Seriark. Speak with the Turian leader, pipa. Légy szíves, pont kérni akartam. Nincs elég olvasni való. Hunting, na jó. Még valaki? Nem akar valamit? Kalló Bridge, jött a Jal, most hol van? A Tech Labban. Na, egyszer életében a helyén van. Ez hol van? Hup, nem itt. Hey, Joel. Didn't mean to scare you. What? I'm not scared. One second. What's going on in here? You look busy. If I'm busy, my mind is occupied with whatever I'm working on, rather than worrying. I can see how that'd help. I'd like your advice on something. I'm making gifts for everyone. I have a list. Gifts? Do Turians like poetry? For Vetra, I'm writing a poem and engraving it on... I'm not sure yet. Nem hiszem. She's a Turian. She might like something a little more hands-on. Good to know. I'll think about that. Liam seems to like my Rofgin. I might sew him one. He does? Do Krogan like knives? I could craft a ceremonial Angaran dagger for Drak. Az jól hangzik viszont. Who wouldn't want that? It's mainly decorative. Would you like one? Joel, this is a lot of work. What's really going on? I'm sure that I seem confident and skilled to you, but I'm not. Or I don't feel like I am. Modern monokli, az. Ja. És ezek között kicsi szív, nagy szív. Well, I think you're great. That's so... It's true. You're making me blush. I can't tell. My family is well known. Our lineage is respected, and many of my kin have achieved great things. I've never been one of them. So many older siblings and cousins who succeeded at everything. I stopped trying to keep up. Right. Thanks for listening. Ja, csak nem látszott az arcán.
You're not in anyone's shadow here. I believe in you. Az egész feje piros amúgy. Alapból. Vagy mi ez? Pirosas valami. Need something? I can stop what I'm doing. Akkor szia. I'll see you later, Jal. Stay strong and clear. Ja, Istenem, stopba hagyhatná. Jó, tiszták leszünk, meg erősek. Nagy szív flirt. Hogy hódítja flirt. Ó, az villog. Biztos. Mondjuk az ASVP, ez AVP. Collect Reward. Hehehe, Julika Money. És megint mindenkivel beszélni kéne, agyvérzést kapok. Kadara Port's pretty grisly, huh? Probably get into all sorts of trouble there. And now we're going after the Archon's ship? Sure that's a good idea. In the absence of any others, it's an excellent one. Guess I can't argue with that. Anything else to go over? Thanks for chatting. We'll talk again later. You know it. Na jó, húzzunk már el innen valamerre. Arra. Vajon itt mindent beállítottam? Mellény, armor, akármi. Jó. Now orbiting Kadara. A govorkámban van a kadara. You are here. Sol minae. Anasa. Zaubraj. New World. Tetszun is. Ahhozzon is nem voltam 1000 éve. Itt is volt még. Így lett egy valon. Meg egy hefena. Meg egy H047C. Fantasztik. World. Menjünk egy másik galaxisba. És akkor ott van a World, a jó kis fagyos bolygó, fúj. Beginning approach. Old orbit is steady. Na, menjünk alára fagyni. Jó, az így húzzunk. Lefele. Approaching the LZ. LZ. Masszív csücském ez a bolygó. Jó. És merre kéne eljussak? Az a legközelebbi. Ez. Ó, bakker, ez jó messze van. Kicsit furcsán töltődünk be, de ale jó. When I mentioned the woman who broke my heart,
You said you understood. Yeah, I did. Can you tell me why? Did someone break your heart? Hearts. Krogan have 4. And I'm not saying shit. I understand completely. 4 szíve van a krogánoknak. Imádom ezt a drekket. I am dying, though. Mi van? Sorry? While back you asked why anyone nearing the end of their life would come all the way out here. I've lived a long time, seen a lot of things. I know I won't see much more. Guess I just want to go out seeing what no Krogan ever has. I respect that. It's an honor to fight by your side, Drac. Feelings mutual. Szóval merre megyek? Mi van? Hol az a... megvan. Ez jó rohadt messze van. Itt van valami kanyonbigyó. Ja, így van a 3, aha. Na, de el kéne jutni. Ja, de jó. Még az melyik irány? Valamerre arra. Csúszik a jég, juhú! Some of my parts weren't made for these temperatures. It's not that cold. Let it go. Are you going the right way? Igen. Elméletileg. Téged már beszkenneltelek amúgy? Na, mint lehet, hogy be. Ecsinda. Ah. Ez hülye. Ezt a harcot imádom, hogy nyomja. Egyedül megöli. Na, hajrá fiú, nyomjátok. Simán megöli. Think that's it. Ügyesek vagytok, jó van. Mehetünk. Még itt föl kéne menni. 6 kerékmeghajtás. Mi érdekel? Still looking for big game out here. We had Thresher Maws. Gotta kill one to prove you're of age. And if you didn't kill it? Then you didn't live longer. Seems like you could skip the battle and keep alive. If you call that living. És jobban fönnmaradok? Vajon? Here they come! Csak mínusz 50 fok van, meg ilyenek. Nincs jön senki, mit van ott itt az egész? Elvileg pedig oda fölmegyek én. Jól néz ki. Jaj. Mutatós egy hegyecske. Undocumented mineral nearby, Pathfinder. Jesszusom! Ezt tudom, hogy milyen minerál van, nem érdekel. Na jó, hússunk be. Na, végülis így hamarabb leérek. Ja nem, kivéve ha meghalok, aha. De itt most nem mehetek le. I can fly. Na, mondom én. Na. És nem értem a játék, mit izélget itt velem. I'd live here, but then I could probably live anywhere. Did your people have plans to settle here? You seem easily affected by the cold. What was your galaxy like, Drac? If you back up far enough, same as this one. Big rocks floating in the void. And if you look closely?
Aliens killing each other for reasons that don't seem worth it. So, still the same. Én nem üzélgetek senkivel semmit. Én csak szépen, basszus, lezvanok, oké, játszom. Most amúgy itt le kéne mennem, magad fel. Hát, mindegy. Biztos. Ihá! Nem is hogy jutok be ebbe a pigyóba. Basszusan, mi ez? Mount Everest? Föl se bírok menni. Hagyja. Jó. Scan for glyphs. Jaj, ne. Nem akarod szkennelés, jó az. Environment check. Temperatures are within acceptable parameters. Life support restored. Life support restored. Mitől? Na, fejlesztettem. Egy picit. Oké, azt hiszem megérkeztünk a helyszínre. Oh no. Jeleket kell találni. Ja, tudom. Kezdődik az élvezet. Arra is fel kell mászni. Oké. Hát meg odáig van az a bigyó. Nem, már volt eddig még, nem is tudom, 2 vagy 3, azt megcsináltam simán. Vagy csak 2, mindegy. Csak nem akarok halálra fagyni. És erre hogy mászok fel? Úgyhogy felmászok. Zizegés. He? Entrofiglyph. De nem, hogy össze-vissza mászkálnak. Érdekes. Itt találtunk egy ilyen bigyójelet. Jó. Jó, gondolom, erre nem kell fölmenni, ugye? Ja. Arra a 2-re viszont igen. Aki kitalálta ebben a szudokuzást, ez egy idióta volt. Nagyobb hülyeséget nem is találhattak volna ki ide. Találtunk egy K betűt. K mint kata. Jó, akkor átröppenünk oda. I detect no additional glyphs in the area. Megvan az összes? Tuti? Nem hiszem. Vagy de? De ugorjunk le. 3/3, oké. De jó, megfejthetjük a henizgi. Én utálom. Baromság. Szemgolyó, az jó ide? Ja. Szemgolyó, löbetű. Y. Nyilacska. Táncikáló figura. Szemgolyó, löbetű. Y. Jó. Szemgolyó, löbetű. Y. Jó. Szemgolyó, löbetű. Y. Nyilacska. Táncika. Fej, de izgi. Szemgolyó, löbetű. Szemgolyó, löbetű. Y. Nyíl. Szemgolyó, löbetű. Y. Nyíl. Táncika. De utálom ezt.
Ez még nem jó. He. Y, nyilacska, táncika. Oda utálom ezt a baromságot ebben. Mi ez löbetű? Így úgyse lesz jó. Löbetű, Y, nyilacska. Na, mindjárt most kipróbáljuk, de biztos nem lesz jó így. Szemgolyó. Túl sok az egyforma figurka. Löbetű, Y, nyilacska. Na, az így nem lesz jó. Szemgolyó, löbetű, Y, nyilacska, táncika, szemgolyó. Akkor is utálom. Löbetű, Y, nyilacska, táncika. Hülyeség ez. Löbetű. Így nem jó. Azt mondtam, hogy ilyen remnant description key-t az honnan szerez az ember? Loot. De én miért nem szereztem még olyat soha? Ez egy baromság ebben a játékban, ez a szösz. Az egy úgyse jó. Remont helyeken, Akkor se kaptam olyat soha. Az így nem jó. Mindegy, ölni akarok. Jön valami szörny. Nem jön semmi. De miért nem? Mi a hülyeség? De mindig jött valami támadás. Ez fura. Akkor szenvedjünk. Na, akkor mondjad, mi kell ide? Az elsőben nem fogok ezzel szórakozni. Az a hülyeség. Jó, meg mondjuk már aludni kéne. De mit rakjak? Ja. Nincs kedvem ezzel szenvedni. Nos, meg erre nem ír semmit se. Mi? Szemgolyót rakunk mindenhol el. Így. Ahol 3 van, jel van egy sorban, azzal kell. Nincs is olyan. Hülyeség ez. Jé, tényleg van így.
Tudom, hogy ez a szabály, ez egy baromság akkor is. Hülyeség. Hülyeség. Na végre. Jó, akkor kezdjük innen. Szemgolyó, löbetű. Y. Nyilacska. Táncika. Szemgolyó, löbetű. Y. Na most így jó. Szemgolyó. Löbetű. Y. Nyíl. Táncika. Szemgolyó. Löbetű. Y. Remélem, hogy nem én. De gonosz vagyok. Szemgolyó. Azt a baromságot, akik találta. Szemgolyó, löbetű. Y. Nyíl. Szemgolyó. Az ott végül is jó. Szemgolyó, löbetű. Szemgolyó, löbetű. Y. Nyíl. A nyíl az jó. Szemgolyó, löbetű. Az nem lehet. Y nem. Nyíl nem. Táncika? Lehet. Szemgolyó, löbetű. Löbetű. Jó. Szemgolyó, löbetű. Y. Nyíl nem. Táncika? Ja. Szemgolyó. Ja, ezzel muszáj mindig ide rédelni. Nem nem akarják látni ezt a szenvedést. Szemgolyó? Nem. Löbetű. Ne. No. Nem is vagyok itt. Löbetű. Löbetű. Jó. Szemgolyó, löbetű, Y. Addigra megoldom, mire ide jönnek. Y. Ja. Szemgolyó, löbetű, Y. Nyilacska, tánciga. Jó. Szemgolyó. Mi jó ide a szemgolyó? Úristen, de fantasztikus. Hál' Isten. Successful. Good work, Ryder. És akkor most? És mi van? Nem kéne valami bejáratnak lennie? Vagy mi? Asszus. Nem készülök. De most így nem nyílt meg semmi? Vagy csak fönt? És ennek mi értelme van, hogy ezt megcsináltam? Ez furi. Megfőképpen, hogy megyek itt fel. You know, Jal, you're tougher than you look. And you're smarter than you look, Drac. Stubborn, though. You talk like stubborn and smart aren't the same thing. És most felrobbannak, boom. Save condition, csak -30 fok van. Tökö. De most ez mi az? Most ez... Most itt nem kellett volna kinyílni valamit? Milky Way. It's not. But Liam said...
Solarians of theirs. So, what do you call it? It's 600 years away. I call it gone. Sziasztok! Köszi Móki a raidet. Spekterális atmoszféra már itt szólt. A gonosz felbújtó. Hello Farhand, what the fuck? Wordam. És ezt mindegy nyitottam meg. Nem történt semmi. Szia Flokba. Kiváltottad, te gonosz te. Véderhun. Ja. De most hogy jutunk be a monolitba? Na jó. Húzzunk itt lefelé. I'm reading a temperature decrease. Jó az, mínusz 41 fok. Jó az. Hello, virses papucs. Ugye? Jó kis kocsi ez. Öljünk meg ott pár embert. Na jó, nem emberek. Ja, erre kiszálltam. Jó, busztot akartam megvenni. Úgy kell össze-vissza. Na végre ölgydössünk egy párat. Aha. Mondjuk elővetném a fegyverem. Ja. Mi csak egy volt? Drak, mit csinálsz? Jó, azt szerintem megölte. Oké. Van még itt valaki? Jó. Csak mínusz 41,15 Celsius fok van. Meleg. A bánatok védték ezt a helyet. Nincs itt semmi. És nézzük meg a térképet. Az első monolit megvan, aha. Akkor menjünk ehhez. Ja persze, mert 3K, hogy... Ja, persze, ó, de jó. Még lesz 2 szenvedés, de jó. Ha kitalált ezt a sudoku rejtvényt a játékba, azt csókoltatom. Jó valaki jelölésem? Ugye azaz. Remélem. Jó, azaz. Na, te váltunk egyet. Drak, what do Krogan like to do for fun? Define fun. Never mind. Jó, akkor 6 kerékmeghajtásnak. Nem bír felmenni szegény. It appears Ket have been here, Pathfinder. Kettek? Hol vannak? Ha de hol? Mindegy. Majd ránk lőnek. Wow. Jó, de fel kell menni. Let's check it out. Á, ott vannak. Próbáljuk ki ezt a láthatatlan tevős valamit? Ja, de akkor... Ja, akkor... Aha. Jó. Miért ez a fegyver van nálam? Mindjárt megdöglök. Mondjuk az innen jó. Pusztulj meg, úgy. Ez is meghalt.
Mondjuk az látod, a kedves bigyó annyira nem jön be. Ja, van ott skill pointom. Combat Fitness, Combat Tools. Ja. Singularitja. Hehehehe. Jó kis singularitja. Akkor is erre költöm. Hehe. Így, és akkor ezt cseréljük már ki erre. Vegyünk Vandraknak is, ja, neki 2, neki 4. Flag Cannon. Krogan Warrior. Kettő pontod, jó, azzal nem tudunk csinálni semmit. Több kéne. Na. Ja, amúgy mindjárt megfagyok. Semmi érdekes nincs itt. Oh, scan for 3 glyphs. Ja, de jó. Szerintem oda föl kell menjek. Tell me about this Effra guy. He's special. A unique, once-in-a-lifetime leader that understands strategy, the enemy, and a fighter's heart. Under his command, we see more success against the Ket. Angara greatly respect him. Good enough for me. Jaj, persze, hogy vannak itt is ilyenek. Valamit megpüncsög. Egy kis élet. De hol van? Hallom a prüncsögését. Denes? Hol berreg? Kukucs. Ott egy szörnyike, de jó. Na jó, nem tudom honnan berreg, majd előkerül akar. Nem baj. Köszi a követést, Víder. De várjunk itt, miért nem találunk semmit? Yeah. De eddig nem keresetek semmit sem. Na, addig azt nem lehet nyomogatni. Aha. Na jó, akkor menjünk meghalni, juhé. De hol vannak azok a gépek? De mondjuk halára is fagyunk. Na, az így nem jó. Jó, az így nagyon nem jó. Ugye megdegünk lassan. De akkor nem ezt kéne megfejteni, meg ilyenek? Mi a fene? Mindig ezekre kellett fölmászni. Ez miért nem működik? Lehet, hogy mégis az alsó. Aha. Ó, franc, egye meg. Jó. Le kell menni.
hiszem megtaláltam a gépvigyókat. Csak így most marha nem látom, hogy hol van. A szörnyike. Ez lesz a legjobb. Ne meg. Szép cica, jó cica. Takarodj. Nem szeretné meghalni? Úgy, okos. És nem adott semmit. Na szép. Jó, már alig van ammóm. 7 darab. Na jó, nem baj. Ez az. Ezt kerestük. Ez hogy lemegy ott a föld alatt? Egy megvan, még 2 kell, hogy szenvedhessünk egy jót. Akkor szóval lett eldugva a másik 2? Ez furi. Nem úgy van, mint a többinél. Nem, meg nem is tudom nézni, na. Hova vezet? De hát le föld alá. Egy ott van, ezt megtaláltuk. És ez lemegy a föld alá. Miért zizegtem az előbb? Ja. Le kéne jutni a föld alá valahogy. Elcsúsztunk majdnem. A fenébe jutok a föld alá. Ennél itt nem érez semmit. Nem is lehet lekövetni, mert utána eltűnik így. Az az egyik. Mi a fene? Akkor is így megyek. Vagy lehet, hogy itt. Nem. Ó, lútocska. És ez mi ez a kijelölés arra? Ja. Ja, hogy ez kijelöli. Ó, oké. Megvan. That many siblings common to you guys? We have large families. Strength in numbers. Yeah, Krogan used to run that show. Careful. A pokol. Van erre valami barlang? Úgy látszik, ja? Iridium. Mi az itt van bent?
Ja, de jó lesz ezt kiszódokozni. De még nem találtam jelet. Guess we'll have to scan for the rest of these. That wire may connect to a point on the surface, Pathfinder. Think it leads to the base of the monolith? We should check. Hát ez így érdekes, hogy fogom kiszedni belőle azt a két jelet. Furi. Ja, itt van egy. Jó. Azt hittem, hogy a tetejére kell fölmászni, ami jégbe van fagyva. Melyik volt a másik? Upsi. Nem, itt nincs semmi. Ja, fene. És annak a tetére, hogy megyek fel? Ki ordítozik? Te krogán, te. Na, hát ez itt vagy nem. Nem tudok annak fölmászni a tetejére valahogy? A fene. Pedig azon lesz valahogy. Fekete Miklós, ó, sziasztok! Hello, Miki! Antologi! Deme, sziasztok! Csukulum! Sziasztok, hello, Sky! Sziasztok, úristen, olyan rédes nap van! Köszi a követést, Pixi! És keresek egy jelet, amit nem találok. Kovács Vili, szia! Hogy a szöszmözbe mászom fel oda? Oda. Köszi a követést, Exitus. Sziasztok, mi ott csináltatok ma? Ez így nem jó. És megint vissza kell menjek a felszínre? Akkor hülyét kapok. Utána jön egy jó kis szudokozás. Játékban nem tudom miért raktak ilyen kényszenvedős szudokozást bele. Eléggé nagy szívás. Ez a felső az nem volt meg? Na jó, kimegyek és megnézem. Nem tudom. De itt meg... Na, állj meg! Állj már meg, ne fuss el. Hát ezekben tuti nincs. Abban marad benne, de ezt innen alulról nem tudom kiszedni. Közelkövetés, Sandy. Itt nem bevezeti ebbe. Ja. Hát csak fönt lehet. Ha innen nem tudom kiszedni azt a jelet, máshol nem lehet. Na jó, felmegyek. És körbejöttem. Hol a kijárat? Azt hiszem ez az. Ja. Az élet körforgása. A DualShock izéje alacsony. Akkor bedugjuk. De itt neki mászok a falnak. Na hallod, nem megy be. Addig azt visszamutók. Nem dugódik be. Na végre, ilyen PlayStation.
És visszajöttem véletlenül. A DualShock controller lemerülni akar. Ja, most már bedugtam. Meghűlök. Azt ez bennem van az a monolit bigyó. Én nem tudom nézni? Nem. Mit mentünk be? Hát amúgy igazából semmi extra. Milyen gonosz vagyok, de amúgy tök jó. De mindjárt meggárgyulok, nem találom meg ezt a jelet. És hova azt bemenjek? Sötét vagyok, mint az iccaka. És annak a teteje nem ér föl idáig? Amúgy. Erre nem kell fölmászni, mert ez nem az. Nem bír fölmászni, mert csúszik. Akkor is megcsináljuk. Akkor nem. Lehetne valami double jump. Na végre. Így. Nem, ez nem annak a teteje. Haj. Ó, litium. De izgi. És nem tudom, hol van annak a teteje. Úgy csak -30 fok van, de meleg. Na, akkor örjük meg azt. Fáj meg. Jaj, meghalt. Ó, ugye ez nem egy másik. Ja, nem. Vagy de. Nézd, ott egy el. Ja, ezt már megtaláltam. Ój, fene vigyel. Akkor nem értem, hogy hol a harmadik jel. Ez volt annak a teteje. Ez meg van találva, akkor ennek nem kéne világítania már amúgy. Mi ez a... Ó, basszus kulcs. Itt a tesója. Jó, mert nem lesz elég lőszerszorunk. Ne hányjál már, kérlek szépen. Inkább bujocskázzunk, jó? Megsült? Ó, hál' Isten. Remek. Még mindig nem tudjuk, hogy hogyan jutunk le oda. Mármint, hogy vagy találjuk meg a harmadik jelet. I don't know. Nem, visszamegyek oda. Merre is volt az arra. Azt hittem, hogy esetleg itt fönt kell megtalálni. Trükkös is. És hát itt trükkös. Nagyon örülök neki. Hülye szudokuzás.
Adnak olyan trükköt. Jó, mindenféleképpen azt akarja a játék, hogy bemenjek. Oké. Csak azt a harmadik jelet jó lenne megtalálni. Nem, nincs beolvasztva a jel. Oké. Az meg az, amit fönn már megtaláltunk, akkor miért mutatja azt? Szemétség. Csak az egy jel kéne még. You'll need to scan for the missing glyphs, Pathfinder. Jó, és hogy találom meg? Szemgolyó. Ugye meggárgyulok. Szemgolyó. Nem, ezt is megtaláltuk a zero glyph jelet. Ugye fene vigyel, hogy hova a szöszös bánatba dugták el. Akkor mászkáljunk felfelé rája. De akkor is erre jelez, erre. Ide. Feljebb kéne valahogy mászni. Nézzük meg innen. Ha arra rámászom... Annak a tetejére akarnék oda felmászni, de... nem tudok. Ja, a fenébe másszak fel rá. Nagyon sikeresen átugrottam. Nincs min megkapaszkodni. De bele tudok így mászni. Ennek semmi értelme. De akkor menjünk ide. Annak a tetejére kéne oda feljutni, és akkor talán lenne ott valami. Csak nem tudom, hogy. Innen biztos, hogy nem. Ez hülyeség. Nem tudok felmászni rája. Ez baromi izgalmas. Nem tudom. És kinevet a gonosz, kinevet? Na jó, álljátok valahova oda? Te meg oda. Ugra-bugrálnak itt össze-vissza. Ott maradjatok. Na. Hát néztem, már fölle megyek, mint egy hülye. Kell, hogy nem lehet szétlőni a jeget. Ott van valahol. Aha. Ott van valahol fönn, csak az a baj, fönt meg nem látom, hogy ez itt hol van. Mert hogy az lenne ott a jel ott. Az csak fönt lehet. Az asrga. Mi van? Milyen asgra?
Ez elég hülyén van megoldva ebben a játékban ez a baromság. Na, most már marhára unom amúgy ezt a hülyeséget ebben. Ezt kitalálta. Egész életében ezt csinálnám vele. Hadd élvezze. Nem tudom, mi a jó ebben. Teljesen meggasztja a játékot. Jó, Pathfinder, nem érdekel. Hülyeség az itt. Ebben a játékban totál felesleges volt ilyen baromságot belerakni. Ilyen szudokukat oldjál meg. Szudokut. Érted? Na mindegy. Adok neked trükkösséget. Én rühellem. Baromság. Ja. Mondd, hogy te vagy az. Ez az, amit már megtaláltam. Ezt láttam lentről, és ezt jelzi. És akkor így ezzel mit csináljak? Nem lehet tovább haladni a játékban. Basszus. Okay, let's solve this thing. Egy bigyóra tették. Egy bigyóra. Hogy... Jó, az jól esett. Hogy rohadjanak meg. Egyem ki az uzájuknak a belét azt. Na komolyan. Lassan lőszerem sincs. Na, szemetek. Azaz csalás. Bunda. Ja, alig várom a szudokut. Jaj, de jó. Végre szudokozhatok. Egy skifi játékban. De szupi. Minden vágyam. Tiszta élvezet. Hülye állat, aki ezt kitalálta, ezt itt, ez egy baromság. Ja, szóval. Nyilacska. Jó. Nyilacska nem. Ilyen pöttyös betű, ami fordítva van, és nem az. Jó. Addig mész most dolga, jó van. Nyilacska lehet itt? Aha. Nyilacska, pöttyös betű? Nem. Szemgolyó, az jó. Nyilacska, nem. Pöttyös bigyó, ilyen szemgolyó, nem. Táncika sem. Ó, az itt nem jó akkor. Nyíl nem. Az nem. Akkor az itt meg nem lehet. Táncika. Nyíl. Pöttyös bigyó. Nem. Na, szemetek. Akkor legyen itt, nézzük csak. Nyilacska. Pöttyös bigyó. Nyilacska. Pöttyös bigyó. Olyan szemgolyó. Nem, itt csak szemgolyó lehet. Nyilacska, pöttyös bigyó. Szemgolyó. Nyilacska, pöttyös bigyó. Olyan bigyó, szemgolyó. Pencikáló figura. Nyilacska. Azt csinálom, ott nézem, ahol a legtöbb van. Nyilacska. Nem jó. Az se lehet. Az se lehet. Szemgolyó sem lehet. Mi a fene nem jó, akkor ez itt. Táncikáló bigyó. Jó, akkor itt meg szemgolyó lesz. Na. Nyilacska. Jó. Nyilacska, pöttyös bigyó. Ilyen
Ja. Nyilacska? Nem. Pöttyös bigyó? Nem. Ilyen? Nem. Szemgolyó? Ja. Ilyen izé... Nem, 3-as izé, amolyan izé, szemgolyó. Táncika figurka. Jó. Nyilacska, ilyen pöttyös bigyó, nem lehet. Ilyen akármi. Az lehet. Nyilacska. Nem. Pöttyös bigyó. Az lehet. Nyilacska. Pöttyös bigyó. Szemgolyó. Jó. Nyilacska. Na, az jó. Ó, hál' Isten. Fúj, de utálom ezt. És még egy ilyen kínszenvedés lesz, de jó. Alig várom. Szbőr. Na, hol a kijárat? Lőszerszart is kéne szerezni. Szerintem itt nincsen olyan hely, amit meg kell csinálni. Ah, de. Ugye akkor lesz lőszerszarunk. Hol az a másik jelölésem? Az nem az? Aha, arra. Csak kell lőszerszar. I'm reading a temperature decrease. Valamerre. What's funny? Just remembering a joke I know. You won't get it. Try. I want to learn. Knock, knock. Who's there? Incompetently, an L-core. Nem tudom, miért vicces, de biztos. That's terrible. I'm going to assume explaining wouldn't help. Ez hülye. Ez a drak. Environmental temperatures are within acceptable limits. Adj előszert újni. Life support is stable. Néni. Ez az. Na. Szuper. Érdekes, hogy hosszan megnyom, elrakja. Mindegy, nem tudom, hogy hoztam azt el az előbb. I'm reading a temperature decrease. Most már csak a harmadik monolit kell. Remnant ahead, let's check it out. Hol? Nem érdekelnek. Ugye jó irányba megyek, aha. Ja, a kerék meghagyás. Ja, ott jönnek a kis szemetek. Drac, can we talk about what your people call the genophage? You want me to just casually talk about one of the most painful things about being Krogan? Yes. My clan's stronger than most, and this trip... time... let's just say we're working on it. Tök jó.
Nincsen semmi érdekes itt. Hát ez elég szomorú. Milyen rohadt jól néz ki ez. Tök jó. Pathfinder, I'm picking up some unusual readings from the nearby remnant site. You may wish to investigate. Legalább azokat megöljük. Azt most nézgessetek. Na jó. Ezt mondhatom. Ugye meg... Azaz csak egy. Valami gránát, jöjj. Kis lútocska. Még ide is rakadtak volna ilyen golyó feltöltő helyet, nem mindegy. Akkor nem ide kellett jönni, ugye? Te egy device. Hey, human. You got a death wish? Mi van? If you're watching me, show yourself. You couldn't see me if you tried. Holger, resistance. I'm hiding in a sniper nest 2 clicks from you. You're standing in a cat minefield. Didn't you notice the warning marker? Obviously not. That would explain the source of the unusual reading I detected. A coded beacon. Can't believe you didn't trip any mines. Don't know how you'll get out in one piece either. Scanning ought to show where the mines are buried. One shot from a weapon will detonate a mine. Better work fast. Cat patrols pass through pretty often. If you don't make it, I'll let the base know where to find your remains. Swim the minefield to escape. Ja tosz. Mi van? Mi ez? Bármit ez a pityogás. Milyen jó nyavaja. Nem lehet felrobbantani? Nem. És mi a benned ez a prityogás? Another mine bites the dust. Jaj! Ó, basszus. Jó. Így éppen aknákba lépek, ugye? Hát ez no para, ez kis minefield, jó az. Ne, arra ne menj. Oké. Ne, júj, ne. Basszus. Ne. Ez nem jó. Vagy halálra fagyunk, vagy felrobbanunk, tök jó. Ne arra menj, te hülye. Az sehogy se jó. Basszus kulcs. Vagy a rohanás, nem érdekel. Mine down. Up. This is kind of fun. Ennyi. Húzzunk innen a francba. Scratch one mine.
Az egész terület az? There. We've got a clear path out of this minefield. Ennyi. De várjunk, most hova kéne mennem? Thanks for drawing the cat back here. They'll want to lay new mines. I'll make them pay for each one. If I see you around base, I'll stop and say hello. I'll go out. Hát... Okay. Pathfinder, this area has been altered by Remnant. There may be something of use. Pathfinder, I detect a cat camp ahead. Valamiért zizegtem. De most a harmadik monolitom így hogy lesz meg? Ez jó helynek tűnik. Ugye lesz egy kis instant halál. Find cover. Cover, gyere ide. Így bakker. Lehet, hogy így megdöglök. Ja, amúgy abba kéne már hagyni. De nagyon. A temperature decrease. Miért hagyjanak meg? A remnant site ahead. The camp ahead contains cat life forms, Pathfinder. Ezt persze megvárnák. Lesz ez. Kigyullad a kocsi. Jó, az így, itt hagyjuk a kocsit. Legalább ad egy kis meleget ebben a hidegben. Szemetek. De úgy meg mindjárt halálra fagyok. Nem baj. No para. Let's do this. Jó, nem is tudok nyílt terepen hova elbújni, tehát jó. Basszus, szarrá lőnek. Rohagy meg, rohagy meg, rohagy meg, rohagy meg. Egy HP. Tuti megnyerjük, főleg ha ez a batárállat jön. Basszus kulcs. Szerintem meghaltam. Lefeküdtem napozni. De jó. Fene. Itt két tábor is van, aha. Remek. Pathfinder, I detect a cat camp ahead. Nem mondod, szemgolyó. 52 golyóval tudja megölöm őket. Rohadt sokan vannak, az a baj, ott az a batárállat. Ez a legfőbb probléma. Juhú! Hú, nem szeretném meghalni. Így, basszus. Annak milyen hallott gépfegyvere van. Nem csoda, hogy szarrá lő. Looks like cat ahead. We should be careful. There must be active remnant in there. Let's... Várjunk csak. Mi lenne, ha ezt kipróbálnánk? Szerekjük be ide. És elmentettem, vagy nem? Nem. Mert mellé nyomtam, ja. Barikád. Ja, jó, ott van. Ja, konfirma.
Legfőbb probléma, hogy nincsen barikád, úgy. Próbáljuk meg innen, így. Jó, hogy innen is egy lóra. Ja, az... Mindegy. Jó, kicsit bénázunk, de jó. Ugye meghalok megint. Így ez darabszámra van és elfogyott, aha. Szuper. Á, basszus, nem tudunk sehová elbújni, ez így nem jó. Find cover, de nem lehet elcoverezni. Mindegy, öljél meg, hol vagy? Jöjj meg. Se lőszer nincs elég, se semmi. Scan minerals. Vagy hagyom ezeket a fenébe. Vannak tolva. Csak azt mondom, ott a monolit bigyó. Hát egy ilyen bigyó. Fagyökér. De nem ez kell nekünk. Ott van az a monolit. Ez nem a boost még mindig. Scan for 3 glyphs. Akkor mégis jó helyen vagyok? Ide leparkolunk, így. Itt jó lesz. Jó, nem kéne leesni szerintem. És hol talál maga 3 glyphet? Akkor az merre van? Arra. Jó. Júlá, szakadék. Jó. Jó, túléltem. Ja. How many worlds have you hidden? I don't know what you mean. I know the drill. Scourge is a pain, but it helps too. There's more of you out there. Has to be. I don't know what you're talking about. Tényleg oda le kéne menni. A pokol ez a hely.
Ó, bakker. Jaj, hagyjunk meg kerékmeghajtást. És akkor mindent a szörnyek ott venni mindenhol, de jó. Remek. Ott van. Hogy vakaródzik, de cuki. Nem lehetne fiúk, hogy kijelítek, meg én meg csak nézem. Ja, ki ez? Mindegy. Ezt nem azt akartam. Skill. Omnigranate, Trip Mine. Van 2 pointom. Flag Cannon, ez mi? Ezt tetszik. Jaj. Nem ártan azt tápolnom. Hehe. De még legalább van lőszer. A short rifle, ha. Nekem is azt kéne nyomni, de úgy csúszt csinálom. Hehe. Undocumented mineral nearby, Pathfinder. Milyen minerále? Jó helyen vagyunk. Na szóval kezdődik a buli. Erre föl kéne mászni. És ilyen szivatós lesz, aha. Itt valamiért zizegek. Ó, találtam egy glift. Na jó, egy jel megvan. Iridium. Na, szól innen, aha. Akkor innen felmászom. Honnan felmászom? Úgy. Ja. Ó, hál' Isten, ezt nem kell egy évig keresni, de jó. Hál' Isten, megvan az összes jel. Jöhet a szudokozás. Istenem. Mekkora élvezet ez. L-betű. L-betű. Vonalka. E-betű. Táncikáló figura. Ja, imádom. Ez a kedvencem. Egész életemben csak szudokozni akarok. E betű, táncika, A betű. L betű. Ilyen vonalkás bigyó. E betű. Táncikáló figura. A betű. Akkor az így nem jó.
Hülye, aki ezt kitalálta, hülye. És merre menjek? Nézzük ezt itt. L betű. Vonalka. L betű. Mondjuk itt lehet még több variáció is, még azt itt hagyjuk. L betű. Vonalka. E betű. Táncikáló figura. A betű. Jó. Most menjünk erre. L betű. L betű, akármi. Lehet, hogy nem így kéne. Tuti nem jó. E betű. Táncikáló figura. A betű. L betű. Vonalka. Nem jó a vonalka. E betű. Táncikáló figura. Jó. E betű. De E betű kell. Hát igen, mert én eddig egyet nem találtam, és azért már egy jó pár órát belenyomtam azért ebbe a játékba. És egyszer sem találtam olyat. L betű, vonalka. Legyen vonalka. L betű, vonalka, E betű. Jaj. Jó. Most legyen ez itt. L betű, vonalka, E betű. Táncikáló figura. L betű. A voltokban vannak olyan helyek, amik energia mezővel és azok... Nem biztos. Ha mellett dunstom nincs. L betű, vonalka, E betű. Táncikáló figura. L betű. Vonalka. Az jó. L betű. Vonalka. E betű. Táncikáló figura. A betű. Itt valami nem jó. Franc. L betű nem lehet. Az van. Az is van. E betű is van. És táncikáló figura is van. Itt valami nem jó. Csak nem tudom mi. L betű. E betű. L betű. Vonalka. E betű. Táncikáló figura. A betű. L betű, vonalka, E betű. Táncikáló figura. Vagy mi van itt, nem jó? Hát én egyszer se találtam. Hát, hogy ez itt... Ja, itt nem E betű van. A betű. Aha. Ilyen L betű, vonalka. Picskuláda. Persze, most megjön ilyen bánat, de jó. Hát örülök neki. És most megdöglök. Egy Wildban voltam. De ott sem adott olyan bánatot. Hú, de imádom ezt a szudokut. Hogy rohadjon meg, aki kitalálta. Undocumented mineral has been detected, Pathfinder. Most megint újra kell keresnem az összeset, járjon. Ugye nem? Nem, az már megvan, jó. Ja, Voltban. Volt. Hol volt, hol nem volt. Jó, Istenem, nem rakom ki a büdös életbe ezt a fost.
Löbetű. Mit tudom én legyen. Löbetű, vonalaka. Utálom. E betű. Táncikáló figura. Hát tőlem küldhetsz, mert ez egy baromság. És még lesz egy ilyen adag, az fix. L betű. Vonalaka, E betű. Táncikáló figura. L betű, vonalaka. E betű. Táncikáló figura. A betű. Nem jó. Hülyeség ez. L betű? Nem. Vonalka? Nem. E betű? Nem. Táncikáló? Nem. Itt csak ez lehet jó. Akkor nem tudom. L betű. Izgi ez a baromság. L betű. Vonalka? E betű. Azt mondja, hehe. Nézzed, de szóval miért nem működik ez a Twitch? Nyomja a Twitch. Ja, itt. Mutika, már mindjárt vérzést kapok. Elég az első az. Szóval kell egy emberke. O betű. L betű, köszi. Miért tovább érzést kapok, de komolyan. Nyúzott jó, itt vonalka kell. Aztán A betű az jó. Táncikáló emberke jó. L betű jó. Ide A betű. Az jó. Na, az is jó. Táncikáló emberke. A betű. Ide mellé E betű. Ups. Ide meg vonalka. Ups, elment. Ne, Istenem. Köszi. Nagy vérzést kaptam által. Investigate Vault Entrance. Neked, GG. Te nagy vérzést kaptam. Most akkor menjek kifeléje. Hol hagytam a kicsi kocsim? Nem, de valahol megvan. Arra.
Is it for respect? A celebration of life through Az volt a baj, ott volt a szörny. It scares people. Piss me off. I'll wear your spine for a hat. Azért nem mentem be. És kiröhögnek. Lőszerszarom sincs konkrétan. Upsi, elosztok. Na jó, takarodjatok, nem takár menjek. Pathfinder, this area can be mined for resources. Jó, nem You mennek can el. extract minerals via your mining interface. Gyere, nézzük. Wow! Ez most nyílik ki. Miért vagyok én összezavarva? De milyen jó annyit futkározni, svájc, de... Probléma. Ez a legjobb az elemenés, az úgy tetszik, meg feljövés. Life support at 100%. Tök jó. Okay, Remnant Vault. Let's get this place up and running. Yeah. Well, we turned the power on. You'll need to locate the console to activate the purification field, Pathfinder. Ez mi ez amúgy? Pathfinder, that will affect your shield. Shield Charger, de jó. Tölti az armort. És ott a pajzsot. De jó. Ezt ott megnéztük. Ja, itt mert hideg van. Oh. Oké. Csak mínusz 50 fok. Jó, azt oda leraktuk, az ott kinyílt. Juhé. De visszatámogatjuk magunkat, aha. De különben halálra vagyunk. Ó, lőszer végre. Cseréljünk is fegyvert, így. Temperatures are below freezing and continuing to fall. Life support is stable. Kis halálra fagyás vele jó. Mínusz 50 fok, az semmi. Mindjárt lepodjanás lesz mindjárt. Find cover, ja. Szakadék ellen, valószínű. Szépen ugorj, akkor mász oda fel úgy. Ügyes vagy, úgy.
Az elrepült. I don't think we're done here. Ó, bepajzsoltak is szemétlenül. És már csak egy jogra egy kis életet találni amúgy. Ugye halálra fagyunk. Ezt összegyűjtjük. Ó, élet. Jövő. Még itt valami printjög. Itt vannak fönt. Cold hazard level, cold minus 52 fok. Hát azt én nem, nincs az a képességem, csak kiszurkálok. Még van, jó. Azt nem kell beszkennelni. Lesz egy kis halálrafagyás. Mi? Mi? Hol ki? Mi? Hol? Persze. Te kis szép. Nem, ez lőtözik rám. I'm reading a severe temperature drop. Szépen megszurkálok. Ó, rámik. Environment check. Temperatures are within acceptable parameters. Life support is stable. Bepajzsolt. Au. Ennyi. Ja, ott még van. Már nincs. Extreme cold is detected, Pathfinder. Nem baj. Nézzek. This console will activate the purification field. You may want to sweep the area. Before this place tries to kill us, you mean? Egy kis lőszerszar még? Aha. Okay, get ready to run. I'm reading. Here it comes! Go, go! Mit óbégatok? Senki sem tudja. Az fáj. És miért menjek arra? Mi van? Ez mi? Ez köbd a porfi... Ó, jaj, basszus kulcs. Arrohadás. Gyerünk. Itt az előzőnél is futás. Meg fogunk különben dögölni. Ó, hellóka. Nem érek rá. Bocsaka. Sziasztok. Ó, bakker, merre menjek. Jön a purifikáció. Jó. Végülis így is meg lehet halni. De mász már fölhúzni. Na. Jújjúj. Fú, basszus nincs. Jó. Futás. Jön a purifikáció, ugye? Aha. Fussunk. Ránk omlik az egész hely. Ja, ezt még meg kéne csinálni, ne vicceljenek meg. Basszus. Ja, ideig kell elfogni. Never gets less terrifying. Let's get out of here. Karajok, port point, find outpost site. Skill points 5.
És akkor itt kéne megtalálni azokat a kulcsbigyókat. És akkor vissza se lehet menni. Akkor nem jön fel a izé. Find outpost site. Settling wild. Nem mindegy, húzzunk innen, itt nincs semmi se. Nem tudom, hol kéne olyan remmant izét találni. És nem értem. Nincs itt semmi. Na jó, húzzunk innen. Milyen szép a táj. Air temperature has increased by 13 degrees since activating the vault. With the reduced cloud cover, solar energy will escalate dramatically. Our people can start a life here. De jó. Nincsen hóvihar. De jó. Pathfinder, this area can be mined for resources. You can extract minerals via your mining interface. Előbb tökre felment magasra. Viability 62%. Outpost site, ott egy kérdőjel. Milyen outpost site-ot kell nekem találni? Pretty harsh learning that shit on Vold. Bright side, no children. Every cat an enemy. An enemy who used to be family. Right, we'll call it a wash. Itt is van vele. Jó. Nem, most nem akarok ásványanyagot találni. Nem érdekel. Pathfinder, this remnant site may have defense systems. Ez nem csak egy. Hí, ez mi? Nice work. Nincs itt semmi se. Mennyire szép lett? Haha, tök jó. Tényleg, amíg nem oda kell, hogy menjek. Jó, biztos, hogy nem. What was that meal that you cooked for us last night?
I call it Drek Surprise. Wait, we've had that before. It tasted quite different. That's the surprise. Na szóval merre ne zavar arra. Look, the cat set up camp. Érdekel. Fejden bír fel, mert nem 6 kerék meghajtással megyek. Aha. This site is viable for an initiative outpost, Pathfinder. Hey. Jó, ott van egy... Ó. Egy memory shard, hogy jó. Akkor is így akarok felmenni, na. Memory trigger. Another memory trigger? Yes, though my memory array remains locked. Additional triggers are required. De akkor itt miért villogok? Ezért majd csináljuk oda egy útposztot, ja. Jó. De akkor csúszunk itt le. Hazard level 1. Útposzt szalonna. Confirm. Congratulations, Pathfinder. This was a real challenge, and badly needed. Director Addison? No personal appearance? Placing an outpost is a big deal. Thank you, but no. I prefer climate control to these extremes. Real talk, Pathfinder? I, as Governor Shai, is already up my arse about this outpost. If local Angara weren't on board, we'd have a problem. We are good, right? As much as you've brought us, we can't afford to anger the neighbors. Procedure was followed, as I invented it. Don't worry, we were invited. Good. We need every drop of viability, especially after this Ket facility. Vol helps. Cold as it is, it changes estimates in our favor, but the initiative needs you to find more. We're never really done, of course. Survival isn't something that just ends. And there's another matter, a ceremonial one. A statement for the archives. Is this really the time? Pathfinder was always a symbol. Like outpost flags hanging in the commons, the people need a connection to reality on the ground. Address them, Pathfinder. What did this mean? We've established something here. Something beyond the numbers. The viability. Fold is a partnership. Angara and the Initiative. Our cumulative strengths ensuring we are all elevated. Recorded, Pathfinder. Addison out. Nexus threshold had I've located a suitable site for an HNS receiver, Pathfinder. Nav point is set. Na hát nem szeretnék, de muszáj. Liszana. TSU. Here to Ellendon, 3 hours, 42 minutes. Cute. Don't tell me. 3 hours, 18 minutes. Damn. So I get to meet the Pathfinder responsible for making this place happen.
I'm Lieutenant Telesso. Because of you, I have the best job in the galaxy. Which is... I'm an ice runner. I get to dodge the Scourge and outrun the Cat to bring water to the colonies. Doesn't get more exciting than that. Facing danger to make everyone's life better. No wonder you love it. When you put it that way. Your job isn't too different. Take it easy. No fun in that. Na, úristen, itt is mennyi küldi lesz majd, te jó ég. Jégfutó hölgyike. Ja. Research Center. Meg kimegyünk. Azt milyen gyorsan felépítették. Hehehe. Hello. Ja, itt visszajött. Jó, erre mi van? Erre rájön fumójukú. Lútocska. Disruptoramó. Turian Frigate modell. De jó, fregatt. Research Center. Priablék. És körülmentem. Itt a hajócskánk. Itt van matarac. Itt minden. Ez itt mi ez? Ez valami küldike lesz. Collect samples. Mineral szkennelés. A villabil már itt egyből 82%. Furi. Na jó, vissza akarok mászni a hajomra. Hajomra akarok menni. Nagyon kicsi. Ne. Lőszerszar. Tök jó. Jó. Miért elég abba hagyom most már? Ryder, Liam's looking for you. Jó, letajom. Nem érdekel. Hogy hol van? Suvikalló. Bibi. Jill. Drek. Alsó szint. Kora. Vetra. Liam. Itt van Jál. Ijál. You have AVP outstanding, Pathfinder. Jöldől a lóvidül. Lexi, your dad was Turian? That explains Kollakravát, hehe. so much. You know, how uptight
Azok ott el vannak. Hihihi. Ja, amúgy találtunk egy memory triggert. Hello, Ryder. Kodara Port has raised questions for the future. What questions? If we succeed in Andromeda, more AI will be created. We are all individuals. Some may commit illegal acts. But if AI are also citizens, there must be laws and penalties for us too. I wonder what form they will take. Jó, sem érdemes. Thanks, Sam. Nothing more. Jó. Ja, az AI-ok mindig itt csinálják itt a hacacárét. Csak a szokásos. So the Angara were fighting their own this whole time. Fuck. Hey, Ryder. Got an encrypted message from Sid. She has news and wanted to talk to us both. Connecting the call now. Finally, I've been waiting for hours. So you want to tell us what this is all about? I was listening to outpost updates and caught a message about settlers going missing. Mindent tud. Azt is tudja, hogy mit csinálsz most éppen most. Mi van? What do you mean they're missing? They didn't leave voluntarily. No work assignments, no mining expeditions, kidnapped. I dug around, and I think I know where they've been taken. A cave on a moon in the Ramov system. Originally an Angaran mine, I think, but they abandoned it. I don't believe the planet you're talking about is a moon. Whatever. What did I tell you about getting involved? I couldn't Azok, just hogy do látja, de nothing. mit tesz. How do we know your intel's even reliable? It's reliable. Hát több infó kéne. We'll need more than your assurances. Who's behind this? Why target settlers? Ugh, does it matter? Are you gonna not save them if you don't like why they're in trouble? Sid, just give us everything you have on this. Already done. Could I come along? I want to help. You know the answer to that. Right, of course. Stay away from bad people, guns, bombs, Krogan beer. You did good. I just want you to be safe, okay? Yeah. Na. Megyek már tovább. És ki merre van? Nem mindegy. Itt ki van? Liam? Jó Isten, mi van ezzel hülyevel? You're working pretty hard. De All the marad time. Started young. Smart little kid. Got angry a lot. Side effect of giving a shit. Looks like you're stressed. I don't want to add to it. No, wait. It's just... When will Helios realize what it takes? The Ket still what people are. Hitting that facility on Vol should have united us. So I reached out, trying to get resources moving in a real way, bridge that gap like I did with Joe. I can't get permission coming or going. The Nexus, Aya, everyone is all can't take risks with outsiders. I didn't come here so everyone could be goddamn outsiders. Are you sure it wasn't how you phrased the question? Your talk with Jal was indelicate. They said as much back on the Force. Another thing I left behind. I wanted this. Everything new. But eventually, it has to be normal. I need something familiar. Can I show you something? Did you bring anything from the Milky Way? Mit tudom én? Legyen semmi. Clean break. Just the clothes on my back. Me too, more or less. But I made arrangements. It's a proper petrol burner. 20th century. British. From when that mattered. My whole family works in it together, weekends. Like those are a thing in space. Know what we did? Friends in Hustle set us up good.
They borrowed us to transport right before I went into cryo. And me and my father and mother loaded our car into it and pointed it at Andromeda. Hát ez engem morál nem érdekel. I doubt a transport would have a post-light drive. It won't be here for... what? 2.3 million years at standard light speed. The important thing is, it's coming. And always will be. I don't know what that means. We do what we do. Doesn't always have to make sense. I'll probably screw it up, Pathfinder. Join the club. The screw-up started 600 years ago. Truth. This will be home. It has to be. I won't let being outsiders stop that. Hál' Isten nem smárolt le minket. Jaj, de jó. Hol a rákban van a dzsál? Hol vagy? Crew Quarters. Kongám jó helyen vagyok. Hí, mit zizegek. Mi? Ezt a kakát? Mi ez? Crumbs on the deck. You found them too? I think something's eating our stores. Full of the crumb tail. Mi morzsanyomok? Mi a szösz ez? És komolyan ezt keresgél. Hülyeség. Jaja. Ja Istenem, hol van Jal bácsi? Nem elmegyünk innen. És tényleg itt a hajón kell keresni ezt a nyomot. Vagy nem. Veled mi van, Drak? Ah, Sloane. She hasn't changed a bit since the mutiny. Just finally showing her colors instead of pretending to be civilized and shit. Can we expect any more trouble with her, or are we done with the surprises? Done with surprises? She's twistier than a biotic in an Ezo storm. She'll keep her word, big on honor, that one. Just never show any weakness and you'll be fine. Spender? I saw Spender earlier. He was talking to Kesh's assistant. That scrawny little assistant of hers, Dal? She sure doesn't like him either. It looks pretty tense, as conversations go. He's a bully with power. It's only a matter of time before he does something that'll put the Nexus in danger. Let's make sure that doesn't happen. We can talk more later. Sure. Sure. Na, nyilj már ki. Úristen, hol a rákban van a Crew Quarters? Ellopták a Crew Quarters-t. Amúgy valahogy nem volt. Na szóval. Ez a medbay. Mi van itt valami? Jó, nem. Ah, végre megint van. Mit csinál itt? Is she the heart of your community as well? Heroic efforts all around. What can I do for you, Pathfinder? Nem, semmi se. Nyusz. I'll see you later, Jal. Stay strong and clear. Jó van, akkor megyünk fürödni. Semmi se.
Jött valami e-mail. Priya Blake. Ja, azok, akik ott lent voltak, ups. Nuf Said. Az mi? Nuf. Mi a bánat az a Nuf? Nézzük csak. Nem tudom mi ez. Micsoda? Shepard kabinja elugott volt, ablak nélkül itt meg átlátszó a félfal. Nem? Na, az már megint valamit ír. I told them and Bibi and Lexi and children's story that the mothers used to tell us when we were small. It's from the history of the time before the scourge. The crew said I should write it down so that it can be the cultural center on the Nexus. The wayward child. Long ago there was a child who was very stubborn and wouldn't listen to any wisdom. Not from her father, nor her many mothers. One day, seeking adventure, she snuck aboard a spaceship with an unknown destination. The child was brave to seek adventure, however, she ended up getting spaced with a load of garbage. Deservedly, she froze in the cold vacuum of space and died. The end. I don't know why crew enjoyed it, it's a terrible story, meant to scare youngers into obedience. Is this a novelty to the people if so you that movements keep children from hurting themselves? Nem azt elolvastuk. Mit van valami? Nincs. Fold orbit is steady. Hát még lesz egy pár dolgunk. Na jó van, tényleg abba fejezem. Most már hulla vagyok. Nem fogok aludni se semmit. Hehehe. Rédelek egyet. Nem tudok írni. Na jó éteket. Sziasztok. Jaj, most már tényleg jó lesz hajnali 6-kor kelni. Hehehehe. Há, hogy fog örülni neki. A Rénynek. Külföldi emberke, de jó fej. Gyertek. Na jó ét, sziasztok. Hihi. Okay, so launch late. I gotta change my game title. Launch late. No friends. Okay, so what should I do? Host the game? Find the game? No. Go ahead and start the game. I'll just find it. It's fine.